2023. november 3-án interjút készítünk dr. Várnai Györgyné, dr. Krausz Judittal, Budapesten, Magyarországon, az interjú nyelve magyar. Komoly Gabriella vagyok, és interjút készítek dr. Várnai Györgyné, dr. Krausz Judittal 2023. november 3-án Budapesten, Magyarországon, az interjú nyelve magyar. Jó. Judit néni, akkor ahogy beszéltünk már róla, a mi témánk az ugye a holokauszt és a második világháború, és most arra szeretném kérni Judit nénit, hogy mesélje el nekem az élettörténetét. Jó, ott kezdje, ahol szeretné, úgy, ahogy szeretné, lehet egy bemutatkozással is kezdeni, de jó? Igen. Ha túlságosan bőlére eresztem, akkor kihúzott majd, jó? Tehát 1935. április 4-én születtem Mezőtúron, a mellettünk lévő faluba, vagy kisvárosba, mert Turkevén éltünk, csak ott volt Mezőtúron szülőotthon. És Turkevén nőttem föl, legalábbis tisztes, nyugodt, kispolgári környezetbe, szerető, fiatal emberpár első gyermekeként. Éltünk nyugodtan, ahogy a környezetünk, míg nem jöttek a háborús évek, és tulajdonképpen 1940-es évek elejétől már sok minden megbomlott körülöttünk a nyugalom. 43. januárban édesapám meg is halt a Donkanyarba, ahol munkaszolgálatosként védte a hazát. Ettől kezdve anyukámmal kettecskén éltünk abba a vidéki kisvárosba, mert a család többi része az a ország másik táján, a Kiskunságban volt, ott élt. Éltünk iskolába, Turkevén kezdtem járni, mégpedig a turkevei zsidó iskolába, ami egy kis zsidó közösség iskolája volt, egy híres, nevezetes, nem így kell mondani, egy kiváló jó tanítónénink volt, bizonyos Grünfeld Bertuska, érdemes megjegyezni a nevét, mert elszállt a füstbe. A Bertuska elé jártak a kisvárosból az értelmes, érdeklődő szülők gyermekei, nem zsidó gyerekek, a nagygazdák, az orvos, hát a katolikus papnak nem volt gyereke, de szóval az értelmiség oda járatta, olyan jó hírű volt a Bertuska nevelési módszere. Ebbe az iskolába 2,5 évig jártam, mert akkor bejöttek a, 44. március 19-én jöttek be a német csapatok Magyarországra, és akkor okafogyottá vált különben is az iskolánk, mert alig volt hallgatója, és bezárták. Megszűnt az iskolába járás 3. elemi közepén, és ez szünetelt az iskolám külföldi kirándulásom miatt, ugye 45. áprilisig. Úgyhogy én a 3. osztályt nem is jártam, 4. is, mert csak 2 vagy 3 hétig jártam, de innen től kezdve rendes iskolába
mit tudom, 5-től már rendes általános iskolába tovább tanultam, 8-ig ott jártam, nagyon aranyos kisváros az a Turkeve. Ott jártam iskolába, ott nyílt, szóval gimnáziumot létesítettek, mi voltunk az első tanulói ennek a Ványai Ambrus gimnáziumnak, ahol nagyon aranyos társaság volt, jó tanárok, minden jó kis közösség. Ott jártam 2 évig, aztán fölköltöztünk Pestre, hogy a gyerek tovább tanulhasson. Írd be ezt, mondta anyukám, jó kis őbetűvel mondta. És akkor itt a Zrínyi Ilona Leán gimnáziumban, 8 kerület Gyöngyébe beiratoztam, és itt érettségiztem, és innen egyenesen, akkor még ez nagy szónak számított, a Semmelweis Orvostudományi Egyetemre iratkoztam be, egyből fölvettek, summa cum laude végeztem, nagyon szép szakasza volt az életemnek, strapás, sokat tanultunk, de nagyon, nagyon érett, fölnőtt emberré, tanult emberré lettem. Onnan aztán munka végeztével, vagy hogy dadogjak már, szóval az egyetem elvégzése után elhelyezkedtem, ez érdekes dolog volt, mert pesti lakos voltam akkor, de Pesten nem kaptam olyan állást, ami érdekelt volna. Az egyetem abból presztízs kérdést csinált, hogy vidékre a kezdő orvosok vidékre menjenek. El is mentem, de kórházi, gyermekorvosi álláshoz ragaszkodtam, ezért Dunaújvárosi nagyon aranyos kis kórházba helyezkedtem el, ott éltem 1,5 évig, ott hordtam ki első gyermekünket, ja, hát közben férjhez mentünk még az egyetemi évek alatt, volt az esküvőnk. Amikor megszületett a Várnai Péter, az első gyerekünk, akkor fölbicikliztem Pestre, Pólyástól. Ott lent megszültem, fölhoztak a családon többi tagja, és itt továbbiakban itt tartózkodunk, mert fölmondtam a lenti állásomat, itt elhelyezkedtem. Hát, hogy hova? Itt Pesten aktív gyerekorvosi kórházi állást a Heinemedin utókezelőbe kaptam, Budán, gyönyörű helyen, egy szörnyű beteganyaggal. Akkor volt az utolsó ilyen Heinemedin, hogy nevezik ezt? A bénulás, poliomielitis, tudod? Jaj, Istenem, eradikálták ezt a betegséget, megszüntették gyakorlatilag föl. Gyerekbénulás, paralízis, nem hallottál? Szörnyűség. Lefekszik, a gyerek elkezd náthás lenni, úgy, mint máskor egy kisgyerek. Lefekszik aludni, és hát vagy hótan kell föl, vagy lebénulva rettenetesen. Egy életre megbetegszik. Na, ilyenek utókezelésével foglalkoztunk, 1,5 évig voltam ott. Egy bizonyos életszemléletet alakított ki bennem, szóval fatalistának kellett lenni, mert ott nem tudtam kezdő
energiatelt doktor mit kezdeni ezzel a betegséggel, csak vigasztalni tudtam, vagy megfordítani az ágyába, szóval meggyógyítani nem tudtam őket. Akkor aztán elcseréltem ezt az állást, mert nagyon nehezen lehetett itt Pesten ilyen gyerekorvosi kórházi állást kapni. Csepeli kórház gyerekosztályára. Ott voltam 4,5 évig. Leszakvizsgáztam, tapasztalatot gyűjtöttem, sokat dolgoztam, jó. Nagyon szerettem a mesterségemet, azt csináltam, amit akartam, vagy amit jól esett, úgyhogy nem tartottam áldozatnak. Nagyon sokat dolgoztunk. Onnan aztán eljöttem, 4,5 év után leszakvizsgáztam, és a Péterfi Sándor utcai kórház gyerekosztályára kerültem. Ott még egy nagyon szép munkát csináltunk, jó kollektíva volt. Ott még egy szakvizsgát szereztem, úgynevezett neonatológia, tehát az újszülött gyógyászat, az egy külön mesterség. És ott voltam 10-20 fene tudja hány évig, és több mint 10 évig, és akkor ott mentem a Szamárlétrán fölfelé, már így szakmailag, mit tudom, segédorvos, alorvos, adjunktus, és akkor kinőttem a ranglistát, tovább lépni, főorvosnak kimentem, megpályáztam az akkor épült Délpesti Kórház gyerekosztályát, és annak a dolgozója lettem. Nagyon szép évek voltak. Mi csináltuk, mi alakítottuk először az emberállományt, a dolgozókat úgy szedtük össze, különféle helyekről jöttünk, különféle szemlélettel. Nagyon jó iskola alakult ki, és szép munkát végeztünk, és ott éltem. 1980 körül kerültem oda, és csináltam a dolgomat, intenzív gyerek, csecsemőosztály, és 10-valahány év után kaptam egy szívinfarktust, lefordultam ott az egészségesek közül, és ott a kórházba lefektettek, gyógykezeltek, ott egy hétig aszalgattak, onnan átkerültem a kardiológiai intézetbe, megoperáltak, bypass műtét. Én többet nem dolgoztam kórházba. Kértem a nyugdíjazásomat, de már nyugdíjképes voltam akkor különben is, és hát azóta ilyen haszna vagyok csak. De nem fejeztem be a szakmát, mert azóta született 4 unokám, azokon éltem ki a gyerekgyógyászat iránti szenvedélyemet. Na, egészségbe, tisztességbe végig pörgettem ezt a szakmai életemet, és ez tartott. Nem tudom, mikor mentem nyugdíjba, nem tudom. 80-ban kezdtem, olyan 90-valahányban mentem nyugdíjba. Azóta itthon lébikézek, és volt. Aztán én betegedtem meg, a gyönyörű, imádott férjem, nem gyönyörű, hanem nagyon-nagyon jó ember volt, és nagyon jó házasságba éltünk. Várjál, csak 56-ban esküdtünk, 14-ben halt meg.
56 az 60-44 év, 54 év, 58 éves, töretlen. Nem azt mondtam, hogy soha nem volt pörlekedés, de nagy tisztelettel voltunk egymás iránt, eleinte nagy nő-férfi kapcsolat, aztán továbbra is nagyon jó barátságba éltük le ezt a, mennyit mondtam, mit hazudtam, 58 évet, azt hiszem, évet. A drága jó uram dolgozott ugyancsak orvos, belgyógyász, kardiológus, és dolgozás közben ő nem ment nyugdíjba, hanem elkezdett. Szóval megbetegedett, na, mit mondjak, és akkor ott hagyta a munkahelyét, és megbetegedett, egy ronda Parkinson-kort kapott, egy sportember, egy csinos ember, egy klassz ember volt, és egy Parkinson-kor elhatalmasodott rajta, és meghalt. Sokáig vigyáztam rá, de meghalt. Na. És akkor egy új fejezet, de hát ugye akkor abban nyugdíj elején avval foglalkoztam, a Gyurkával, évekig beteg volt, és utána elkotortuk, aztán a gyerekek mellett sokat voltunk együtt. Az jó volt a gyerekeknek is, nekem nagyon jó volt, a szülőknek meg azért tehermentesített sokat. Szóval a gyerekek itthon nem voltak bölcsödések, nem voltak, óvodások már voltak, de szóval biztos hátteret tudtam mögöttük. Ez volt az életem, röviden és velőtlenül. Nem, sok szép munkám volt, nagyon sok szép eredményem volt. Híres nem lettem, írtam, mert szeretik, hogyha írásba egy okos ember leteszi a voksot. Hát én nagyon sokat nem. Gyurka valami 40 közleménye volt, hát nekem csak 9, azt hiszem összesen, de ezt kellett beosztani. Én nem tudományos munkát, csak amit levontam a gyakorlatból, azt leírtam, azt megöröködött. Tudományos fokozatot nem szereztem, hanem 2 kormány valami ilyen plecsinis is kaptam meg pénzt is, de valami nevetséges. Most elmondanám, akkor kinevetnének, miket osztogattak ebben a kormánykitüntetéssel. Na, én 9000 vagy 19 000 forintos fizetéssel mentem nyugdíjba. Osztályvezető főorvosként 19 000 forintos fizetése, 300 forintért ügyeltünk egy éjszakot, de az azt jelentette, hogy délután, mit tudom én, amikor a munkaidő véget ér, 2-től 4-től, másnap reggel 8-ig, egy egész osztály, meg az osztályforgalma rá volt bízva az akkori orvosra, és egyedül volt, maximum az álmos főnök itt fölhívhatta, hogy hova dugja a micsodát, de 30 forintot voltak szívesek fizetni. Hát most nem akarnak elmenni nyugdíjba az orvosok, mert olyan szépen megemelték a fizetésüket, de hát szaladgálnak is érte sokat. Na, ennyi volt a szakmai karrierem, kérlek tisztelettel.
Aztán a gyermek szeretetemet az unokákba fordítottam bele. Mit tudok mondani még a háborús emlékekről? Meséljek? Hát lehet, hogy azt csináljuk, hogyha akkor most ez volt így az élettörténet. Igen. Akkor visszamegyünk az elejére, és akkor én Igen. kérdezek. Jó? Igen. Oké. Ja, elcsináltam, eltakartam. Jó. Én figyelmetlen vagyok. Mondjad, anyám. Jó. Igen. Tetszett említeni, hogy 1935. április 4-én született. Igen, Mezőtúron, Mezőtúron. mert ott volt csak szülészeti intézmény. És az anyukámnak volt előtte egy szörnyűséges története, gyönyörű szép fiatal asszony kihordott egy terhességet, fölmászott a padlásra, ott olyan garádicson lehetett föl, mit tudom, kiterigette, tudod, a terhesek szülés előtt mindent rendbe raknak, szóval az anyuka is biztos valamit terigetett a padláson, és leesett, igen, igen. Jó van, gyere beljebb, ne. Nem tudjuk, akkor nyelv. Jó, Ágika, itt vagyunk, még beszélgetünk. És leesett az anyuka a padlásról, fenékre esett, megrepett a burok, a gyerek bent a szülés előtti percekben. És a megrepett burkon keresztül, most ez ízléstelenül hangzik, elfolyt a magzatvíz, és akkor a szülész szakvizsgája volt az körzeti orvosnak. Azt mondta, hogy jó, hát majd megszületik, ne tessék félni. 1 napig vártak, 2 napig vártak, meghalt az anyukába a kisgyerek, és akkor oda a mezőtúri szülészotthonba átvitték, ott kiszedték az anyukából darabokba első kisgyereket, úgyhogy aztán nem mertek ilyennel foglalkozni. Véletlenül besikerült a következő azóta még, úgyhogy egyetlen gyerek voltam, és hazavittek. Nagy gonddal ugye vigyáztak, meg ilyen előzmények után egészséges kisgyerek lehettem, mert úgy nőttem, ahogy kellett, és óvodában, meg mindenhol, jó hely, jó levegőn, ott szépen jó környezetben növögettem, aztán óvodába, iskolába kerültem be. Igen, ennyit, hát nem tudok úgy a kezdeti. Egészséges, jó környezetben, jól tartott kisgyerek, és akkor jöttek a háborús évek, kérlek alássan, anyukáék szépen gyarapodtak ott anyagilag, megépítettek egy szép kis házat, nem is kicsit, nagyot, és akkor 40-ben már ilyen behívások voltak. Apuka itt volt, aztán hazajött, akkor megint behívták. Sas behívó volt ilyen, hogy azon nyomban jelenjen meg itt-ott, és akkor 43, várjál anyukám, 42 őszén láttam utolján szegény fejét. Elmentünk utána valahol Endrődön, állomásozott a szerelvény már a emberek, és kijöhettek tudom, hogy egy délután ott voltunk. A munkaszolgálatosok kijöhettek, leszállhattak a vonatról biztos, és ott láttam utoljára, aztán bevagonírozták őket újra,
és vitték ki a frontra, nem tudom én, mi volt ez, a Don kanyarba, 43. januárjában meghalt az apuka, azt tudom. Úgyhogy attól kezdve ketten voltunk anyámmal, és jártuk a Kanosszát. Jöttek a itthoni problémák, hogy miből éltünk. Apuka gondoskodott, ilyen kereskedő ember volt. Volt cséplőgépünk, meg földünk, azt avval dolgozott valaki, és abból valami kis pénzt biztos az anyuka kapott, használati díjat, és akkor éltünk, és akkor jött a 44, mondom, akkor már apuka nem volt, és bejöttek a németek. Előtte már volt ilyen, nem rossz indulatú volt Turkeve népe, nem érdekelte ez a politika, de voltak olyan mit tudom, párt, nyilas párt megalakult, meg ilyen nagypofájú emberek, azok megjegyzéseket tettek, meg a zsidóknak korlátozások voltak. Mit tudom én, mik, de gazdaságilag lehetetlenné tették, akik otthon voltak. Sok volt a kereskedő, ilyen vegyes kereskedő, meg fotós labor, meg illatszerész. Tudom, ezeknek egzisztenciális problémái voltak, de nem bántott senki bennünket, hanem bejöttek 44. március 19-én német csapatok, hogy mit akartak itt, nem tudom. És akkor attól kezdve a német megszállással volt az úgynevezett zsidó kérdés, átvidéken aztán nem más jellegű, mint Pesten. A pesti dolgokról hallottam a Gyurkától, mert ő itt élte végig. Ott, hát az, hogy a szomszédasszony, én voltam 8-9 éves, szomszédasszony átnézett hozzánk a kerítésen keresztül, ott cirogatta a macskáját, azt mondta, hogy látod, cicuskám, ilyen sárga csillagot fogsz kapni, ha rosszul viselkedsz, mint a Juditka, de én ott nőttem föl vele szemközt. Szóval vagy egy-egy ilyen rossz ízű megjegyzés, de nem bántott a kutya se. Hanem valamikor úgy május vége felé hivatalból gettóba küldték a helyi zsidókat. Ez azt jelentette, hogy a falu szélén elbarikádoztak, vagy ilyen deszka palánkkal elkerítettek 2 kis rossz házakból álló kis szegény negyed, vagy a falu szélén. És oda kellett kiköltöztetni a helyi zsidókat a helyükre, a menti lakásokba, meg ezeket az embereket beköltöztették. Az volt a gettó, hogy vihettünk ki valamit ezekbe a kis házakba, összeköltöztették az anyukát a barátnőivel, az Ilus nénivel, akinek kicsit öregebb kislánya volt, férfiak azok munkaszolgálatban voltak. Egy kis házban laktunk, az utcai szobában az Ilus néni, a Terka meg az anyukával élt, a Spejzba vagy valamilyen másik helységbe a Ilus rokona a kisbabájával. Na szóval ez volt nekünk a szállásunk, az Ilus néni a falusi kis
kemencére hozta ki, kifeszítette a saját gyártmányú kis perzsa szőnyegét, amit hozott otthonról, úgyhogy arra emlékszem, nagyon csinosítottuk a házat, és nagyon elhelyezkedtünk ilyen hadi körülmények között. Kijárni nem volt szabad, csak mit tudom én, reggel 8-tól 10-ig bizonyos napokon el lehetett menni a gazdasszonyoknak a piacra. De nem volt kijárási lehetőség egyéb, ránk volt szárva. Viszont anyukám mi jó beágyazódva voltunk, úgy a környezetünkben rendes emberek lehettek az anyukáik. A Rékasi Péter bácsi, aki nemzetőr volt, az hozott ki kosárba ennivalókat utánunk. Viszont szóval voltak jó emberek is. Nem sokan, de voltak. Ott voltunk pár hétig a gettóba. Mi gyerekek nagyon föltaláltuk magunkat. Akkor nem is tudom, ez mi lehetett. Jártak ilyen harci repülőgépek fölöttünk, hát nem gyakran, nem úgy, mint városban, de eljött, és ilyen kis fémcsíkokat szórtak le, nem tudom, az mi lehetett, hogy zavarják valami áram, tehát a villanydrótokat. Nem tudom, mi célt szolgáltak, hogy csak nem dekoráció volt. Nagyon gyűjtöttük ezeket a fémszálakat. Na. Úgyhogy nagyon igyekeztünk élni, és nem bántott bennünket senki, csak nem érdekeltünk senkit. Egyik nap jött a nagy ukáz, hogy 2 napi élelemmel, meg némi ruhaneművel a vállunkon készülődjünk, mert visznek bennünket tovább. És így is lett. Ez egy szörnyű élmény. A falun keresztül, nem falu volt az mai napig, kisváros. Volt köves útja, összegyűjtötték a gettó lakóit, és akkor öregasszony, kisgyerek, nagymama, nagypapa, mentünk tömött sorokba, vagy pár százan, a városon keresztül, a vasútállomásig, lovas csendőr vigyázott ránk, nehogy elvesszünk. Kimentünk a vasútállomásra, ott bevagoníroztak bennünket, közben a falun nem kiabáltak, csak nézelődtek, nagyon érdekes dolog. Volt ez az ablakból kifolyólag nagysasszony, ugye, mert jobb népek voltak üldözöttek, ment ugye a hátizsákkal falun keresztül, a csendőr lova mellett. A világon senki nem lépett ki a sorból, egy szál lovas csendőr vitt bennünket. Mentünk, mint a barmok. Hátunkon a kis hátizsák. Útközben megálltunk a kmecpéknél, a kmecpék sütött kenyeret, mindenki kapott egy veknit, egy útravalót, és kimentünk a vasútállomásra, ott marhavagonokba szortíroztak bennünket, mentünk. Benne voltak ilyen zárt vagonokban, még padok is voltak, és csönd lett. Jöttek ki az anyuka barátnői, meg a
benn se ügyvédné, meg hanem fényképeztek, mert ilyet ritkán látni. Nagyon szépek lehettünk. Igen, ennyi volt. Szóval nem köpködtek, meg nem lövöldöztek, csak éppen hát nem voltunk kívánatos személyiségek. Egész nap ez volt, bent ültünk a vagonba, és éjszaka indítottak útnak bennünket, talán szégyelték, talán zavartuk a forgalmat, Szolnokra elvittek. Az volt egy nagyobb gyűjtőhely, a környék, ennek a nagy fúságnak a környékünkön lévő városkáknak a nem kívánt személyiségeit szolnoki cukorgyárba gyűjtötték össze. Hát sokan voltunk, szép számmal, és nekünk az udvaron jutott hely, a kis motyónkkal az udvaron helyezkedtünk el, és volt menetrendszerű, akkor már talán május vagy vége, vagy június eleje, menetrendszerűen eső volt, minden Isten adta nap, szakadt az eső, a jó alföldi földből sár lett, ott voltak a kis vackaink, a kis kmecpéktől vételezett kenyerünket megette a fene, de voltunk. Éjszakánként rendszerint légiriadó volt, és akkor pánik volt, bombázás nem, csak pánik. És akkor betereltek az nagy-nagy udvaron lévő társaságot, beterelték a cukorgyár helységeibe, mert volt, aki ott dekkolt. Csak akkor 3-szor annyian voltunk benne. Légiriadókor, utána ott örjöntünk egy darabig, és utána lefújták a légiriadót, akkor kijöhettünk a megszokott helyünkre, a sárba, piszokba. És akkor nagy élmények voltak itt a szolnoki cukorgyárba. Ha tehetném, kutatnék, de megszűnt a cukorgyár, mint olyan, leállt. Áll még, de nem dolgoznak benne. Az udvarán volt egy úgynevezett latrina, rettenetes, egy óriási nagy gödröt ástak, és a gödrön ilyen fa gerendák voltak körözbe téve, az volt a WC. Ennyi, nem tudom hány száz vagy hány ezer ember volt ott, és ott nyílt színen le a gatya, és arra ezekre a gerendákra föl kellett menni, és ott kakilni, pisilni, ebbe a gödörbe lepotyogott, csak ott én nem tudom, nem volt letakarva. Ott volt csak egyszerűen. És bizony voltak a riasztgatások, hogy akinél mit találnak, azt felkoncolják, úgyhogy adjuk le az értékeket, pénzt, értéket, úgyhogy sokan ebbe dobálták bele a latrinába a kis motyójukat, kis ékszerpénzt. Az aranyat találna, aki azt a latrinát biztos azóta betemették, és ott a fenekin a kincses láda, a kakiba is pénzt lehetne találni. Na onnan aztán
még egy szörnyűség, tehát ez a latrina, ez valami szörnyű volt. Ott a sok öreg ember kucorgott, kakiltak, pisiltak, és anyukának gyönyörű, szép nagy szőke haja volt kontyba, és hogy ne ilyen áldatlan körülmények között könnyebben lehessen kezelni, levágták a haját, és volt egy ugyancsak turkevei jó kis ismerős hölgy, a Pintér Gizike, nem tudom, hogy nem-e ennek a mostani fiatalembernek, a Pintér, nem tudom, belügyminiszter, minden miniszter, nem tudom, hogy nem a rokona volt, nem a nagynénye. Szóval a Pintér Gizike fogta a kis neszeszerjét, és átjött a tábor egyik részéről az udvar másik részére hozzánk. Anyukának meg az Ilus néninek levágta a haját. Szépen lekurtította. Én majd hón alá fogta a kis neszeszerjét, és elbúcsúzott, elindult a saját portája felé, de nem oda ment, hanem a kapu felé. A kaput fegyveres, egy szál fegyveres őr őrizte, és mondta a őrnek, hogy ő most már haza szeretne menni, mert most már elege van a dologból. Nem tudom, milyen szóváltás, nem szóváltás, kiengedte az őr, és utána lőtt a Gizikének, és így végezte Gizike a második világháborút. Az volt az első ilyen atrocitás, ami ért. Tehát ott a sárba, ott volt a kisújszállási nyomorék otthonnak a illetékes gyerekei, ott fetrengtek, szóval volt sok szörnyűség, de ez egy emblematikus dolog volt a Pintér Gizike szomorú históriája. Na, ott tipratódtunk a sárba egy ideig, talán egy hétig voltunk ott, nem tudok neked mondani. Megállt a drótkerítésen kívül egy vonatszerelvény, ipari vágány visz egy ilyen cukorgyárhoz. A vágányra beállt a szerelvény, több kocsi, nem tudom hány kocsi. Tény az, hogy bevagoníroztak bennünket. Mégpedig, hát az is nagy izgalommal járt, ugye, itt a csomagod, ott a gyereked, ez az szóval szaladgálás jobbra-balra. Végül is bevagoníroztak bennünket, a vagonokban ilyen zárt marhavagonok voltak, padok voltak, de egy kicsit hátul zsúfoltak voltak a vonatok, vagy a vagonok. Kis ablak volt egy ilyen vagonon, az ablakon szöges drót még, nehogy kiférjünk rajta, de olyan 20x50 centis ablakok lett. És akkor volt benne vödör, abba kellett pisilni, kakilni. Voltak padok, de volt, aki a földön a csomagján ült, zsúfoltság volt, és elindultak a vonatok velünk. Ezt reprodukáltuk meg, egymástól tudjuk, hogy nem egyenletesen voltak elosztva a vagonok, mert a jobb állapotban lévő, fiatalabb fölnőttek, nem sok öreggel, nem sok gyerekkel, azok az egyik vagonba, ilyenbe kerültünk mi is. Kisgyerekkel, de nem olyan picivel. Meg nem emlékszem olyan sok öregre. Üldögéltünk ott, ahol tudtunk. És a sok gyerekes
csóróbb, kevéssé munkaképes emberek tömege valahogy másik vagonokba került. Szóval nem egyenletes volt a vagonok, emberek elosztása, és úgy néz ki, hogy az Ausztriába került vagonokban voltak ezek az életre valóbb, nem életre való, csak kiszuperált, jobbnak tartott emberek, és a kevéssé munkabírók, azok bizony az auschwitzi táborba mentek. Először együtt volt ez a vonat, de valamikor elosztották. Ezt utólag tudjuk már, akik hazajöttünk, mert mi Ausztriából jöttünk haza. Hát az se volt egy kirándulás azért. Utaztunk sokáig, nem tudom, napokig, nem hetekig, nem tudom hány napig vagy hány órát, és akkor megálltunk, az már nem Magyarország volt, Strasshofba kiszálltunk, ott egy ilyen telep volt kialakítva, nagy területen, sík területen, frissen készített barakok, fából készült barakokból. Hát ilyen hófehér kővel volt, nem tudom meghatározni, ilyen kőtörmelékkel volt az udvar fölszórva, és ott táboroztak, vagy ott oda helyeztek el bennünket. Mégpedig Dörgemüze, az egy speciális valami, szárított kutyagumiból, főzeléknek abból csinálta. Ilyen adtak, ilyen enni is. És először, hogy tiszták legyünk, otthonról jöttünk, gyönyörű holmiainkkal, hogy tiszták legyünk, betereltek bennünket egy ugyancsak ilyen létesítménybarakba, és lefürdettek bennünket. Ez pont olyan módszerrel, ez nem a ciángáz volt, itt fürdő volt, levetkőztettek bennünket, nőket, öregasszont, fiatalasszont, tudom, hát gyereknek az egy szörnyű, egy ilyen kékfestő köpönyeget kaptunk, lepedőt, avval voltunk, betakarózhattunk, föntről igazi meleg víz jött, lefürödtünk, és a barak másik végén így kimehettünk. Akkor úgy foglaltuk el a alváshoz a barakot, már ott kaptuk az ennivalót és valamit, és ott töltöttünk egy napot. És onnan vittek bennünket tovább teherautókon. Mi Bécsbe, ez mind közelít, még a magyar határhoz is. Bécsbe a zsidó kórház udvarára, ott az olyan volt, mint egy rabszolgapiac, mert a foglyok, vagy mik voltunk mi? Hát emberek. Az embereket, rabokat ott kiengedték az udvarra, és oda jöttek munkaerőt alkalmazni akaró gazdák, meg a Rászdorfi
konzervgyárnak a tulajdonosa, hogy onnan igényeltek munkaerőt. Úgyhogy volt, aki mezőgazdasági munkára vittek el bennünket, hát anyámat, meg engem, meg a mi ismerőseim, vagy akikkel együtt voltunk, a Rászdorfi Phoenixwerk konzervenfábrikba vittek el 2 teherautónyi embert ebből a bandából. És mi ott kötöttünk ki, és a fölnőttek, ez erőteljes fölnőttek, a gyári munkát csinálták, inkluzíve a mamám is. Az öregek otthon a jó kis barakkokba hemperegtek, dekkoltak, nyögtek. Gyerekek, mi meg ott bandáztunk, az udvarra kimehettünk, rosszalkodtunk, összeverődtünk. Na ez volt, ez mondjuk júniusban zajlott, azt hiszem, a következő év áprilisában szabadultunk ki. Addig ebbe a gyárba voltunk, nem volt embertelen, de rabszolga élet volt. Nem bántottak a németek, vagy ezek az osztrákok rendszeresen adtak enni. Annyit, mint hogy nem lehetett éhen halni, de élni lehetett mellette valahogy. Én szerencsés voltam, mert nagyon rossz evő voltam, nem éheztem, nem emlékszem. Anyukám meg egy nagyon ügyes nő volt. A barak, hát hogy laktunk. Barak falában fából volt, szög volt verve, és akkor egy konyharuhába összegyűjtött ilyen kis adag napi kenyereket, amit kaptunk, és volt tartalékunk is bizony, kenyerünk, és volt reggeli, ebédre, az ebédlőbe ettünk ugyanazt, mint a gyár egyéb ottani dolgozói. Volt mindig egy leves, azt erre, szóval valami leves, valami meleg víz, és akkor egy adag főzelék, azon ebbe a konyhába mindig volt főtt krumpli. Így eldarabolt, én dolgoztam konyhán, ilyen eldarabolt főtt krumpliból egy ilyen merőkanálnyi, és egy nem tudom, mikrotómmal vagy mivel vághatták, egy szelet hús is járt az ebédhez, de olyan hajszálvék. Na, emellett dolgoztak az anyukáik, és vacsorára is kaptunk valami hideget, egy darab kenyérrel. De mondom, az anyukának mindig volt spejzolt, a szögre föl volt kötve a kenyérruhába a tartalék. Na ez volt az ellátás. Nem mehettünk ki, nagy udvara volt a gyárnak. És hát ott éltünk. Aki dolgozott, aki rosszalkodott, az ott az egyik nagylány csinált iskolát, voltak ilyen, Istenem, ilyen, tudod, amit ráragasztanak egy konzervdobozra, olyan papírosokból, hátulja, azon nincs írva,
irkákat csinált nekünk. Egy ceruzát hol szerzett, nem tudom. Volt ceruzánk, füzetünk, és iskolát a Terike föntartott nekünk, igen. Isten, szép nagy lány. Na, és aztán kezdett recsegni a palló, ez hadi szállító volt ez a konzervgyár, ilyen mélyhűtött etvaszokat, meg lekvárokat csináltak anyukáik. Ebből ezt vitték tovább a katonáknak. Volt egy nagy hűtőház, ott raktározták, volt az udvaron nagy vermek, így földolgozásra váró alapanyagok, marharépa, meg sárgarépa, el volt vermelve, és onnan csinálták meg gyümölcsöket, friss gyümölcsöket, meg szállítottak be, abból lekvárt készítettek. Van egy hülyeség, minden földi eper szezonnál följön ez. Anyukáék dolgoztak 3 műszakba, anyuka minőségi munkát, valami üveget kellett deklizni. Dekliz szakember volt anyuka. Lett akarni ilyen fém tetővel ezt egyébni. Na, de volt, hogy a főzésnél dolgoztak, és ilyen nagy merev gumiköténybe, a kis utcai ruhájuk fölött. És azt úgy viselték az asszonyok részbe, hogy csinosak legyenek. Így megrodjantották a gumikötényt, itt megkötötték egy madzaggal, és ide lehetett rakodni. És egy éjszakai műszakba dolgoztak akkor az anyukáik, és jött az eper szállítmány, és egy udvaron volt a gyár, meg a barakkok. És egy éjszaka az anyuka itt a bögyibe hozott földi epret, mert lopta ide, hogy a gyeröknek, mert ővel beszélt. És elhozta, és én békésen aludtam a barakba. Ki élete vagy jó híre kockáztatásával kijött, elhozta a földi epret, fölkeltett, megetette velem azon nyomba. Én megettem, és visszaaludtam, anyuka visszacaplatott a dolgozóba, és kislányom, kialudtam, elfelejtettem, kiálmodtam magamból a földi epret. Mai napig olyan hiányzik az eper, nem tudok ránézni a földi eperre, mert ez jut eszembe, hogy nem tudom, hogy hova lett a földi eper. Na, ez egy hülyeség, csak egy intermezzo. Ott dolgozgattak a népek, és egyre közelebb haladni, hát közel voltunk Wiener Neustadthoz, rálát, ott nagy olajfinomítók voltak, és azért jöttek a bombázások, és eltalálták nem egyszer, nem többször a olajfinomítót, égett, mint a gyertya, az egész környéken lehetett látni. Bennünket nem érintett, de ilyen harci állapot alakult ki, és menekülésre fogták a népek
életüket, és egyszer csak megszállták az SS csapatok, fölszámolandó a konzervgyárat, a terepet megszállták. Kiadták az ukázt, hogy evakuálnak bennünket, rakodjuk össze a kis holminkat, és kaptunk megint csak élelmet, biztosítottak, mit tudom én, egy kis szalámit, meg kenyeret, és a németek pedig levágtak valami lovat, valami nagy lábasjószágot, és ott megfőzték az udvaron, üstökbe. És a zsidóknak ilyen nyesedéket, amit maradt, amit nem ők főztek, az adták. Na úgy, hogy ezt éppen főzték az udvaron a ló tetemet, és közben össze kellett rámolni, és nagy fejetlenség volt. A tulajdonosok azok visszahúzódtak, a környék civil lakosai, munkásai, azok hazamentek. Úgyhogy itt megszállták a katonák a gyárat. Azzal a céllal, hogy majd fölrobbantják, nehogy a ellenség kezére kerüljön. Tehát ezek ilyen felszámoló SS csapatok, és a foglyokat pedig viszik az ország békésebb terület, Bergen-Belsen vagy Dachau, szóval voltak ilyen jobb német lágerek, ahova akartak bennünket vinni. Mi összerakottunk, azt hiszed, hogy hülyéskedek, hátán volt, nekem kis zsákom volt. Fölvettük az eddigi, mióta deportálva voltunk, cipőinket, nem fapapucsba jártunk ott kint. Én nem is tudtam, mert közben megnőtt a lábam. Úgyhogy fölöltöztünk civilbe, és a hátunkra a hátizsák, és a két hölgy, 32 évesek voltak az anyukáik, anyuka meg az Ilus néni. Biztos megbeszélték. Tény az, hogy 1 évig be voltak zárva a kapuk a nagy területről, nem lehetett kimenni, csak ott hozták be az árut, addig volt nyitva. Fogtuk a zsákokat, anyuka rám adta a kicsi zsákot, és elindultunk a nagy terepen, és találkoztunk a gazdának, szóval az ottani dolgozók valakivel. Az, hogy hova? Ó, csak próbálgatjuk a zsákunkat. Esküszöm, ez így volt. És addig mentünk még a most nyitva hagyott kapun keresztül. Kiléptünk. Azt nem tudtuk, hova megyünk, hogy hol vagyunk, semmit nem tudtunk. Elindultunk. A 2 fölnőtt asszony, meg a Terka, meg én. És az egy főfix pont, hogy a gyár mellett húzódott ilyen iparvágány, azon hozták a árukat, meg azon vitték a készterméket. Mi a vágány mentén elindultunk a vakvilágba. Igen ám, de hát ez harci terület volt már. Föntről én nem tudom, kinek a gépe volt az. Lehet, hogy már az oroszoknak a gépei, vagy hogy a németek nem akarták, hogy ott a gyár körül mozgás legyen. Tény az, hogy ilyen alacsonyan lévő
röpülőgépek jöttek, és onnan lesték, hogy milyen mozgás van, és lövődöztek. És mi ott mentünk a iparvágány mellett, nem találtak el bennünket, mentünk, mint a vadak, és mentünk sokat, mert ez még talán úgy délfelé indulhattunk el, és estig elértünk szorgos munkával ezen az úttalan, vagy járatlan, vagy ismeretlen úton, elértünk egy kis településig. Hát meg kellett állni, már besötétedett, világítás nincs ott a prérin. És egy olyan helyen álltunk meg, ahol nem voltak házak, egy mezőn ilyen szénakazalok voltak. Az egyik szénakazalba megvackoltunk, elővettük a kis elemózsiát, megvacsoráztattak bennünket anyukáik, és lefeküdtünk itt a szénabogjába, és elaludtunk, és hajnalban emberhangokra lettünk figyelmesek. Hát egy falunak a szérűs kertjébe voltunk. A szérűs kertje az a földje a falunak. Ott tartják a szénát, amit lekaszálnak, majd viszik be faluba. Hát mi mit keresünk itt? Valahogy megbeszélték az anyukát. Hát mi menekültek vagyunk, de akkor már voltak igazi menekültek is arra felé, mert már menekültek a nagyváros felől, de volt olyan, hogy magyar katonaszökevények, akik nem akartak menni a katonaságba, hanem leléptek. Na szóval ilyen mindenféle ember volt már akkor szabadon. Hát mi éppen magyarok vagyunk, csak haza akarunk menni. Hát akkor jöjjenek beljebb, úgyhogy ez a szérűs kert kívül volt a falun, és beinvitáltak a faluba. A legszélső ház az egy nagy gazdasági épület volt, és oda beengedtek, és annak a cselédházába beküldtek. Abba a cselédházba, amilyen szoba kialakítva alkalmi munkásoknak. Voltak ilyen rontyok, tehát kimosott munkásruhák, ott valamiket föl is vételeztünk. Úgyhogy nagyon ott aludtunk, vagy ott tartózkodtunk egy napot, de megjöttek az egyéb menekültek, mert akkor már megindult valami menekült áradat, és még ott voltak ebbe a faluszéli nagy gazdaság házába magyar katonatisztek ott voltak. Még látták az anyukáikat. Magyarok, tudnak-e palacsintát csinálni? Tudnak. Hát akkor ott ültek ilyen nyalka katonatisztek, magyar katonatisztek az asztalnál, nekiálltak az asszonyok palacsintát főzni. Még nem lett kész a palacsinta, megindult egy támadás, úgy, hogy a falu egyik oldalán még németek voltak, a másik oldalán már oroszok.
és akkor ezek nem ember nem találkozott, hanem így átlövődöztek egymáshoz. Itt a gazdaságban a katonatisztek megfogták magukat, és elmentek, mert nekik, hát ha őket elfogják, bajuk lesz. Úgyhogy nem lett palacsinta, hanem lett tűzpárbaj. Mi ott voltunk. Ja, Istenem! Engem nagyon érdekelt, mert lehetett látni a fönt az izzó golyókat fölöttünk. Nagyon érdekelt. Az udvaron voltunk, anyukám rányomott, így az istállófalának neki támaszkodott, és engem maga mögé tolt a fal meg anyukám között, és majd megőrültem, kíváncsi voltam, de nem sokat láttam. És ez lehet, hogy órák teltek, nem tudom már. Anyukám egyszer csak csönd lett, vége lett ennek a lövöldözésnek, és valami föld alatt, ilyen pince helység volt, lementünk. Ott már a gazdaságnak a dolgozói is ott voltak. Ilyen bunker, légópincének volt, földbe vált valami, és akkor a csöndbe, mi is kéretőztünk oda, ott elhelyezkedtünk, és egyszer csak, ez már még nem volt este, egyszer csak megint mozgás az udvaron, ilyen lerongyolódott, füstös, mocskos kis orosz katonák özöne az udvaron. Ez oroszok foglalták el. Na úgyhogy akkor ez volt a fölszabadulás, kérlek alássad. A Terike, aki akkor már nagy lány volt, az Ilus kislánya, az egy exaltált, szédült tyúk volt egyébként egy életen. Felöltötte, kiszedte a zsákból, volt egy kötött ruhája, piros kötött ruha. Terike már nőies volt akkor, meg fölvette az új ruháját, kiment üdvözölni a katonákat. Az anyu majd megőrült. Úgyhogy jó nagy pofont kapott a Terike, és visszazavarták a pincébe. Hát ne a frontkatonákat ne üdvözölje ő. Na ez volt a fölszabadulás. Ott üdögeltünk a verembe, Istenem, és a katonák kérdezték, hogy van-e itt asszony, Zsena, vagy mit tudom én, mit kérdeztek. Van, mert ők hoznának krumplit, hogy pucolják meg, hogy ők főzhessenek. Hát nem tudom, hol szerezték, te láttál már vetőmag krumpli, akkora, mint egy mogyoró. Ilyenből hoztak egy zsákkal, azt kellett anyukáéknak megpucoválni, és ez volt a ünnepi vacsora. Igen. Na hát ilyen hülyeségek jutnak, a gyereknek a fejébe megmaradt. Igen. Aztán elcsendesedett a front, mentünk tovább, gyalog persze, zsákunkkal a hátunkon, meg az anyuka a gyerekkel, de akkor már boldog-boldogtalan az országúton volt, katonaszökevények, Magyarországról elmenekült magyar emberek, akik azt hitték, hogy milyen jó lesz majd. Ezek mind jöttek
Magyarország felé. Kocsik, meg szekerek, meg járművek. Mi is besoroltunk, és gyalogot botorkáltunk. Időnként fölrakták valamire a nagy csomagot, akkor azután mentünk. Így araszoltunk le. Előbb megálltunk Glincesdorfba. Szörnyű volt. Szörnyű volt. Na, mindegy, ott háltunk, akkor mentünk tovább. Végül is Pozsonyba kötöttünk ki. Ott találkoztam ezzel a rokonnal, akit szoptatott az anyukája, ott kint született az a kislány. Nem tudom a nevét megmondani, valamilyen Zsuzsa. Vizsolyi, doktor Vizsolyi, nem tudom kicsodálni. Vizsolyi, mint a Biblia, az egyszerűbb. Avval láttam. Péceli gyerekorvos lett, azt szoptatták ki. Na, nem tudom, ja, Pozsonyba sok minden menekült, hazatérni vágyó ember volt ott, orvosi vizsgálaton estünk keresztül, meg nem tudom mi, ott valahogy besoroltunk ilyen Magyarországra jövő járműre, vonatra, valamire, és hazavergölődtünk. A nyugati pályaudvarig jöttünk. Én speciál egy WC-be utaztam. Anyuka a tetőn, de az másik, az Pestről, Kunzel Miklósra. Anyuka beadta a gyereket egy ablakon keresztül, hogy ő majd a tetőn, mert ott utaztak, akik nem tudtak beférni a vonatba. Beadtak, egy jó ember bevett engem, ott abban a helységben már többen álltak így, mint a heringek összepréssel. Hát kiderült, hogy az a WC volt, amiben én megérkeztem, de megtaláltuk egymást. Igen. Így aztán Pestre értem, nyugati pályaudvarra. Félelmetes volt Pest. Egy évi bezártság után ki volt lőve minden ablak a nyugati pályaudvarnak. A környéken ilyen üzlet, kirakatok, kilőtt kirakatokba üldögéltek alkalmi árusok, tüszkő, szaharin. Ez volt a valuta. Tüszkövet, meg szaharint árultak. Volt, aki ebből élt. Bent ült a kirakatba, kilőtt üveg mögött, és tüszkő, szaharint. Meg, hát volt, aki mást árult, speciál mákos kalácsot, ilyen mákos bájglit valaki árult, anyuka vett, hogy miből, nem tudom, egy szelet mákos kalácsot. Ezt majd szólva elindultunk a körúton gyalog hazafele, vagy valami felen, mert mi nem itt laktunk, rokonokhoz majd. Mit gondolsz, kivel találkoztunk elsőn? Ez csak a mesében van. A Glász Jenő bácsival, aki anyukámnak rokona volt. A Jenő bácsi itthon érte meg ezt a nagy csimbum végét, elvitt magukhoz, a családhoz, és ott leültünk, enni kaptunk, nagyon örültek, ruhákat szedtek össze nekünk. Ott aludtunk náluk egy éjszaka. Ki volt? Akkor már jobb idő volt, de nem volt az ablakokon üveg, még a kilőtt Budapest, valahol az Ötvös utcában, és a spaletták be voltak
csukva, hogy ne jöjjön be a hideg. Ott aludtunk, aztán mentünk a vidéki Pest, vagy vidéki, itthon maradt nagynénémékhez. Az is egy... A Böske néni anyámnak az egy testvére, annak a férje egy kiszuperált csendőr volt. Ez egy külön, egy dráma. Tanultátok az iskolába, hogy volt az első világháború táján, mit tudom, 920-as években a fehér terror Magyarországon. És itt a Kiskunságban dühöngött, itt a főfészke volt a gyilkosoknak, szörnyű dolgok történtek. Na, egy csendőr alakulat dekkolt itt a Kiskunságban, és az én drága Pista bátyám akkor csendőr volt. Úgy került csendőrnek, nem kaserolni akarom, hogy árva gyerek volt, akarta az anyukája tanítatni, mert csak félárva, és hát, hogy tanulhasson, bekerült ilyen katonaiskolába, és csendőr lett. Igen ám, de itt teljesített szolgálatot a Böske néniék falujába. A Böske néném meg egy nagyon szép lány volt, ott összeismerkedtek, szerelmesedtek. Pista bátyám el is vette feleségül, Pista bátyámat ki is dobták a csendőrségtől, hogy ilyen messzaliansz, azt úgy hívják, hát egy zsidó lányt elvenni feles. Szóval szörnyű. Így lettek ők egy pár, Böske néném itthon maradt. A Pista bátyám révén nem deportálták. És hát első utunk Pestről a Böske nénémékhez vezetett, meg is érkeztünk, őket kilakoltatták másokból kifolyólag, és egy kis másik házban megtaláltuk őket, ahova küldték, és beállítottunk az anya gyermekével egy év után a haláltorkából. Ezek ültek a kis tiszta konyhájukba, asztal mellett, és üldögéltek. És mi ott beállítottunk nagy örömmel, ezek csak így néztek. Te jó Isten! Mit néztek? Erre a lányuk, a hisztérikus Kató néném, mint az őrült elkezdett visítozni, látva bennünket. Hát azt tudták, azt hitték, hogy rosszul látnak, mert a halálhírünk volt elterjedve, hogy erre vitték a sárikáékat bizony vagonba, és kidobtak egy levelet, hogy mi már meghaltunk. Igen, hát szóval valami halálhírünk volt, és nem hitték, hogy mi vagyunk azok. Úgyhogy csak néztek, na aztán nagy öröm lett, hogy mégiscsak élve itt vagyunk. Igen. Na, még egy, ez nem a jegyzőkönyvbe való, hogy kinőtt azóta a Pintér Gizike, levágta az anyuka haját, kinőtt azóta rengeteg haja, de mi nagyon tisztálkodhattunk Rázdorfba, mert konzervgyár lévén állandó melegvíz fürdőszoba állt a rendelkezésünkre, illetve állandó víz, nem volt állandóan meleg víz, de fürdeni kellett. Anyuka engem a hideg vízbe is vitt. Úgy kellett fürdenünk, hogy megfogta két kezemet, és táncoltunk a zuhany alatt egyszer. Na, szóval az egy év alatt az anyuka rengeteg haja megnőtt, és tisztán tartottuk. Böske néninél lefeküdtünk, és az anyuka rengeteg hajába, nyilván amikor a WC-n én utaztam, ő meg a
vonat tetején tetű jelent meg. Borzasztó tiszta kis lakásba fogjuk, hozzák a tetűt, de hát falun minden megoldás van. A tetű ellen nagyon jó a petróleumos bekenés. Anyukának a rengeteg haját azon nyomba petróleummal bekötönbe kenegették, és lekötötték egy kis kendőbe, és lefeküdtünk aludni. És reggel, mikor fölkeltünk, anyukámnak a két füle ekkora volt, a petróleum fölmarta. Hát aztán elment a tető, meggyógyult a füle, úgyhogy ez egy happy end volt, csak na, ilyen dolgokról a gyermek szemével ez történt. Aztán visszamentünk Kevibe, a ház megvárt bennünket, kirabolva természetesen. Anyuka még nagyon, háborús években a gazdasszonyok ilyen végvásznak, meg kutyagumikat tartalékolt, azt elássák a kamrába, ilyen földes kamrába. Mire hazajöttünk, így volt ilyen valami fémmel kibélelt nagy láda. Abba tették, hogy nehogy megpenészedjen ott a föld alatt. Mire megjöttünk, kiásták mások, és még Kevibe megismertem, mert ilyen nagyon finom vászon volt az. Megfestették ilyen tojásfestékkel, rózsaszínűre. Abba jártak a szomszédok még ilyen. Na, nem érdekes, nem egy rossz szót nem szóltak. A Erzsike, Mikács Erzsike, aki a macskáját ijeszgette a sárga csillaggal, más nem volt ilyen. Na, úgyhogy itt hazajöttünk, sok sebbel, meg fenntartással azért. Ott zajlott le Turkevén, ekkora bötűkkel, ilyen rózsaszín falfestékkel kiírva a zsidó házakra, falára kívülről, hogy dögöljünk meg menjünk vissza, meg ilyesmik voltak. Volt erről nagy hír, még könyv is jelent meg ilyen. Nem Kunhegyes, hanem Kunszent Márton, fene tudja, ott volt egy ilyen nagy pogrom, az Turkevéhez közel. Ez már 45 végén, már felszabadulás után nagy cirkuszok voltak, és ahhoz közel laktunk, és abba akkor festették ki a mi falunkat is. Na, de elkezdtük nem egyszerűen, de a szokvány életet. Több-kevesebb fenntartással. Szomszédok jók voltak, volt, aki sunyított, volt, aki direkt örült, hogy megjöttünk. Ennyi. És folytattuk a civil életünket. Akkor kellett volna valahol máshogy megtelepedni, talán ismeretlen környezetben. Egy életút. Tartsunk egy kis szünetet, és akkor utána... Drágám, amit akartuk, valami. Jó, akkor most visszamegyünk egy picit megint az előző történet elejére, és mesélte, hogy ahogy anyuka leesett a padlásról, és erről a történetről mesél, de esetleg anyukáról mesélném még. Egy nagyon derék asszonyság volt.
Hát egy csórna, hogy mondjam, egy 6 gyerekes családnak a legkisebb gyereke. A nagymama egy csodálatos volt, az egész falu imádta, mert nagyon szegény asszony volt, de nagyon jóságos. Gyámolította más gyereket is, meg a sajátjait is. Az anyám a legkisebb volt, nagyon szép lányok voltak a Bajer lányok. A Sárika volt a legszebb, az anyám. Tanult valami kereskedelmi középiskolát, végzett, és dolgozott a család jobb anyagi körülmények között lévő tagjainál segített. Ezért kaptak a Bajer lányok mindet, végig dolgoztatták a Glázék, és kaptak stafirungot, szép holmit. Ez volt a fizetség. Anyukát, az apukám szintén falubéli, szép nagy darab, nem szép fiú volt, de stram gyerek volt, hasonlítok rá, és már nem a stramság, stram voltam én is, csak sokáig tartottam, aztán elkoptam. És nagy szerelmi házasság volt. Apámnak volt az első biciklije Kuncev Miklóson, és az öccsit kiállította a sarokra fillesni, hogy az anyukám ment arra felé, mert kint egy jó kilométernyire raktak a Böske nénémék, ez a legnagyobb testvére. Anyuka gyalog ment ki, nem volt akkor közjármű. A kocsi úton már, hogy mondják, ez köves úton. És az apukám véletlenül az Anti leste, hogy mikor jön az anyukám, apukám véletlenül arra biciklizett éppen, és akkor kikísérte egész a Böske nénémig. Sárikát, ez volt a nagy összeismerkedés, és el is vette feleségül, nagy kapcsolat volt. Na ennyi. Anyuka aztán boldog kis fiatalasszonka volt, aztán megözvegyült, és nagyon szépen helytált. Együtt voltunk nagy bajtársak, ugyebár a deportálásnál, úgyhogy én sose anyuka volt, hanem jókomám is volt, és nagy játszótársam az anyuka, szóval nagy segítségem. És fölnevelte az egyszem gyerekét tisztességgel, és ennyi. Én dolgozott, amit tudott, igen. Mikor felköltöztünk Pestre, akkor a Korvin nagyáruház porcelán osztályán helyezkedett el, ott nagyon szép volt, én jártam érte be, záráskor bementem, együtt jöttünk haza, gyönyörű dolgok, kristály dolgokat, meg ilyen nagyon szép készítményeik voltak. Úgy emlékszem, úgy nézte meg, hogy nem törötte egy pohár, például egy cső, így a kis ceruzájával végig kopogtatta minden poharat, és más hangja volt, szép volt. Na, ez aztán csinálta, fölkerült a blokk ellenőrnek, ugyanebbe a kórházba, az nagyon nagy, hogy mondjam, értelmiségű elfoglaltság. Na,
ez az irodai munka volt, már az könnyebb volt neki. Dolgozott sokat, nagyon tisztességes, egyszerű, értelmes, jóindulatú ember volt. Nagyon fiatalon, 62 éves korában lelépett. Egy daganatos betegség. Nagyon stramasszont elvitte. Na, ennyit anyukáról. Nekem nagy példaképem, tudod, mondják, hogy olyan meg olyan volt az anyja. Ha szeretted, ha becsülted, akkor vedd át azt a jó tulajdonságát, amit neki volt, vagy tanuljál tőle, és nem hal meg, mert viszed tovább a saját gyerekeidbe. Igen, így történt. Én a lányomat ma már az anyám szerint tisztelem, pedig az nagy tisztelet volt. Évekig, mikor, hát várta vissza apámat, mert semmi nem jött, hát semmi, csak az, hogy XY ekkor harci, tudom én, cselekedetek között eltűnt. Hát ez sok minden jelenthet. Ugye, megfagyott, megették a tetvek, vagy fenéken lőtték, nem lehet tudni. És anyuka nagy, gyönyörű szemeiből potyogtak a könnyek, mindig várta vissza. Nem jött. Meg lehet mindent szokni. Említette Judit néni, hogy 6 gyerekes család volt ez. Mesélne még erről? Idejébe jártak, nem tudom, ilyen vándorlegényként, országra jó mesterekhez tanulni a szakmát, közben nyelvet is tanult, világot is látott, szakmát is megtanulta. Ilyen volt a nagypapa, és nagyon olvasós volt, és imádta a társaságot. És ott beszélgettek, szivaroztak, nem tudom, pipáltak talán. A nagymama meg a 6 gyerek mellett mérte ki a húsokat, mert a nagypapa volt ő csak megcsinálta, és utána társas életet élt. És az anyuka volt a legkisebb, az én anyukám, és addigra megöregedett a nagypapa, és a anyuka szavára jobban odafigyelt, az én anyám szavára, és számtalanszor az anyuka csalta haza a társas életből a nagypapát, miközben a nagymama volt egy szerzett szívbaja, és ő meg csinálta a bótot. Na, szóval ennyit a nagypapám. Egyébként nagyon szép szeme volt, értelmes volt. Korán, 62 éves korában, mikor az anyuka még meghalt, ilyen kis kendővel bekötött fejű öreg hölgy volt, ugyanannyi idősen a nagymama. Igen, szült egy csomó gyereket, és egy
fészekből jött a Sárika, aki a legkisebb volt. 16 éves volt, mikor az első önálló új cipőt kapta, pedig nagyon jó lába volt, hát a sok lány addig már kitapasta a cipőket. Híres, szép lányok voltak a Bayer lányok. Elmondja, hogy hívták őket? Hogy? Hogy hívták őket? Bauer. Az összes lányok. Ja, na várja, Böske volt a... Tessék nyugodtan felvenni. Hogy? Szóval, hogy hívták a lányok? Böske volt a legnagyobb, aztán jött az egyszem Jóska, aztán jött a Franciska, Etelka, az volt az ikerpár, aztán jött az Ilonka kimaradt valahonnan, és aztán jött a Sárika, igen. Nagyon édes pofák voltak. Kicsi lakásba jöttünk föl Pestre, mert akkor olyan rendelet volt, hogy vidékről ne tóduljanak föl az emberek, hogy csak társbérletet lehetett vásárolni, azt hiszem, vagy nekünk annyi. Úgyhogy kicsi lakásba, leválasztott, úgynevezett leválasztott lakás, és akkor jöttek a vidéki öreg lányok föl az anyukához, én már iskolába jártam, itt tanulnivalóm rengeteg volt, ezek egész éjszaka dumáltak egymás mellé, lefeküdtek, hogy mi van nem tudom micsodával. És úgyhogy én meg matracon kellett, hogy aludjak, mikor jöttek. Na, Böske volt az egyik, akkor volt a Jóska, az Ilonka, Franciska, Etelka, Sárika. Valahogy ennyien voltak. Igen. Szerették. Na, a Böske mentesült a háborúba, a Pista bácsi miatt. Ki volt a következő? A Jóska katona volt, illetve az még az első világháborúban, másodikban már öreg volt, azt hiszem. Nem volt, talán munkaszolgáltató volt. Jóska, aztán jött a Ilonka néni, az egy külön mese. Auschwitzba került, a saját 16 éves kislányával, meg a Franciska néni 16 éves kislányával, ők a jó oldalra kerültek, a Mengele odaengedte őket a élők közé, tudod? És akkor az Ilonka hazahozta saját lányát, meg a Annuskát. Az Annuska édesanyja pedig, amikor szelektálták őket, karolta a sógorasszonyát, aki egy kicsit öregebb volt, meg kicsit bicegett, azt beállították a holtak közé, már a kiszuperáltak közé, úgyhogy a Franciska ott maradt. A Franciskának 2 gyereke volt, tehát az egyik az Annuska, akit hazahozott az Ilonka néni, a Ferike, az éppen, hogy 15 éves lett, és Auschwitzba került ő is, kiszuperálták, és nagyon élelmes kiskölyök volt, vagy hiszed, nem hazudok, a Ferikétől tudom. Kiszuperálták, és hátra ment az egész csoport, elszökött az egész csoport mögé, és még egyszer a Mengele elé idejött, és akkor megtartották, és úgy, hogy a Ferike így maradt meg, valami cigánylágerbe került, mert cigány holokauszt is volt, tudjátok, és ott olyan égési sérülést fáztak, és egy vaskályha mellett, amin melegítettek vizet, üldögélt, és az víz beleborult a forró víz a Ferike lábába, 2
combja leégett, és elfertőződött. És a Ferike olyan beteg volt, hogy mikor fölszámolták ezt a lágert, hullákat kidobták a vagonba, hogy majd viszik tovább, és a Ferikét is kidobták. Hát olyan állapotban volt, és jött közbe a hó, meg a hullák, betakargathatták a Ferikét, és megmaradt. És fölszabaduláskor ezeket amerikaiak szabadították föl. Hadikórházba bekerült, rendbe hozták, és valamikor hónapok múlva jött haza a két kis lábán. Focista lett belőle, kicsit görbe volt a lába, és nagyon szép fiú volt a Ferike, és kérlek szépen valami nagyon akkori híresség, nem tudom, hogy hívták, avval egy csapatba játszott, és maradhatott benne valami baktérium, mert kapott egy másra vissza nem vezethető szívbelhártya gyulladást, úgyhogy vége lett a sportkarriernek, de meggyógyult, csak hát polgári foglalkozása lett. Vendéglátózott a helyi Jánoshalmi Nagyrestinek volt a gazdasági fő már ilyen pénzbeosztója, meg főzőcskésztek, és nagy buli volt, a Ferike restit vezette, és hát nem undorodtok biztos ettől, pacal, tudod mi az? Hát pacal az egy nagyon közkedvelt ennivaló volt, pacalt a Ferike nagyba vette a vendéglátónak, és az én uram, aki egy finnyás, ronda pesti macska volt, hát megőrült minden ilyentől, de a pacalt, hát azt rágni lehetett, rengeteg foga volt a Gyurkának, és azt szerette. Na és a Ferike egyszer jöttek mindig a vidéki rokonok, mind nagy almákat, ilyen nagy tál pacallal, lefagyasztott pacallal jött a Ferike, tálalták, és itthon volt a Gyuri bácsi éppen, és nagyon örült mindenki, 2 pofára ették a pacalt, Gyurka elvonult egy tészta szűrővel, abba rakott bele ebből a pacalból, és a meleg víz alatt a konyhába kiáztatta a pacalt, a Ferike hörgött, mert hát az valami különlegesen kell elkészíteni, ez a gyerek leáztatta róla a különlegességet. Bizony ennyit a Ferikéről, meg a pacalról, meg a mi életünkről. Nagy bohócok voltunk, az az igazság. Igyekezett mindenki jól érezni magát. Ferike így végezte, aztán a szívbelhártya gyulladás miatt ilyen civil foglalkozása lett, de meghalt, mert lett egy szívbaja ettől a gyulladástól. Na, ez hanyadik gyerek volt, ez a Franciskának a 2 gyereke, az Annuska. Ferike, az Annuska egy ilyen pici kis, nagyon édes nő volt. Férjhez ment egy nagy darab gyerekhez, nagyon-nagyon jól éltek, és a Annuska itthon ennyi megpróbáltatás után gyereket akartak, hát a gyönyörű nagy Lacitól, majd egy gyerek nem lett, soha gyerek nem maradt terhes az Annuska. Végül egyszer kihordott egy érett nagy fiúgyereket, megszülte,
és olyan nagy volt a gyerek az Annuskához képest, hogy újszülöttkori agyvérzést kapott, úgyhogy meghalt. Minden elő volt, évek óta már várták a gyereket, meg kézi munkák, minden. És ezek után az Annuska bánatos volt nagyon, és kapott egy olyan non-Hodgkin szarkómát, ami elvitte 1-2 éves korában. Na, ennyit a Franciska 2 gyerekéről, akkor az Ilonka a nagypofájával, aki hazahozta a 2 kislányt, ugye, annak az itthon éltegét, Pirit férjhez adták, azt a kislányt el is vált. A Pirinek viharos házassága, ez nem erre való. A Piri férjhez ment egy nagyon derék fiatalemberhez, és a Piri nagyon kis, ügyetlen, de nagyon igyekezett nő volt. A férj pedig egy olyan piperköz gyerek volt. Én arra emlékszek, még a Piri belebújt a férjének az ingébe, és így magánvasalta ki mint sejem pupli, az akkor nagyon anyag volt a Jóskának a ingit, aztán szültek egy gyereket, nevelgették a Jóskától, elszerette egy nyalka katonatiszt a Pirit, a Lajos. És a Lajos megkérte a Piri kezét a Jóskától, és a Jóska odaadta. Hát ezek ilyen családi drámák. Kérlek szépen, és megbocsáthatatlan az, hogy nem az, hogy a Pirit odaadtott, hagyját, de hagyta, hogy a gyerekit is a Lajos nevelte a továbbiakba. Aztán megnősült a Jóska, de az Isten megverte, mert az új gyerek az ilyen valami hormonzavaros kis buta kislány lett. Igen. Meg is haltak, meg ennyit a meséről, de nagy család volt ez, tele botrányokkal, igen. Na, ez akkor a Pirike néni, a Sárikának meg egy gyereke lett, az voltam én, aki gyűjtötte ezeket a meséket. A Böskének az unokája él, nagyon aranyos kislány, Stockholmban van a Kelemen Éva, férnél egy öreg úrnál, aki a Gyuri bácsinak a haverja volt, tehát lehet gondolni, hogy az Éva milyen fiatal, az öcsi milyen öreg, és ezek együtt vannak. Na, mindenki máshogy. Még más már nem tudok mondani. Ezek lábjegyzetek, ez nem hozzávaló. Mondjad, anyám. Jó, akkor említette, hogy a nagypapa Mészáros. Igen. Igen. Az anyukámnak az apja, igen. Igen. Bajer nagypapa. Igen. Mesélne még erről a Mészáros? Nem tudok sokat. A magatartására vonatkozóan megkapták a valami kényszervágást. Az egy olyan, hogyha belélép egy marha a szögbe, akkor az már nem jó marha, azt levágják. Na és ez a kényszervágás, ez egy állami vállalat csinálja, és akkor ezt a kényszervágó vágást megkapták a nagypapáék. És a nagymama mérte a húst, a nagypapa meg volt a tudományos munkatársunk közben, igen. Ennyit tudok róluk, meg hogy az anyuka jó befolyásolni tudta az öreget, oda tudta. A másik nagypapa, azt Auschwitzba ment, az a Krausz nagypapa, az
apukámnak az édesapja, az meg tanult mestersége, szobafestő és mázoló volt. Nagyon szorgalmas kis öregember, de volt egy kocsmája évekig, abból azt üzemeltette, szembe a malommal, az egy jóforgalmú kocsma, egy öreg emberi, fölnevelt belőle egy csomó gyereket, apámat, az Antit, meg 2 kislányt, ezek közül Auschwitzba végezte a 2 kislány, gyerekestől tokkal, vonóval. A nagypapa is kikerült Auschwitzba 84 évesen, akarom mondani, de visszatért öregségire a szakmájához, és nálunk volt sokat Turkevén, akkor apukám sokszor már nem volt otthon, úgyhogy örültünk, hogy ott van a papa, és gyakorolta a mesterségét. Kiment anyukám a piacra, vagy valahova szomszédba, bódba, addig a nagypapa fölfestette a gyönyörű sikált hajópadlónkat valami lakfestékkel. Úgyhogy se bemenni nem lehetett, se nem volt az a gyönyörű, tiszta hajópadló, mert a nagypapa addig befestette. De otthon a kis házukat lefeküdteste a család, reggelre ki volt festve az utcafront, szóval nagy maher volt, kis jópofa. Emlékszek még rá, kis picike, nagyon fürge ember. Sose tudott rendesen magyarul. Óbudán nőtt föl valami, nem tudom mi. Látod, nem is tudom, hogy ki lehetett az apja a saját nagyapámnak. Rendetlen voltam, én nem néztem utána. Valami első világháborúba megsérült, és trafikengedélyt kapott ezért Óbudán. Látod, meg lehetne keresni a porait. De hát kit érdekel, most mondani. Kráz nagyapa, úgy hitták, Kráz. És hogy ő sosem tudott rendesen magyarul, azt említettem. Csúnyán beszélt magyarul valami kifejezéseket. Hát, lehet csak műveletlenségből. Lehet, hogy nem magyar volt az anyanyelve, nem tudom. Nagyon aranyos volt. Zsömje. Nem mondta, hogy zsemle, zsömje. Régen volt. Említette, hogy apukám szintén falubéli volt. Kunszent Miklós. Mesélne még erről? Hát nem sokat tudok. A nagypapa ott telepedett le. Ottani kis lányt vett feleségül, ott telepedett le. És akkor ott születtek a gyerekek Kunszent Miklósról. Nem tudom, járt iskolába. Volt valami gimnázium Turke, vagy Kunszent Miklóson, oda jártak a gyerekek. A 2 kislány, azok nem voltak szép lányok. A Hanika, a Hanika, a Johanna, a szeplős volt, meg vörös. És hát falun egy vörös, szeplős zsidó lány, hát az nem játszik. Úgyhogy tudom, a Tercsike az szép kék szemű volt, de az meg rossz kislány volt. Jóba lett a Fried, nem tudom kicsit kivel. Na hát
dolgok voltak itt a családnál. Nem sokat tudok róluk. Ugye nem mi, hát én sem. Apukám leköltözött a Nagykunságba, tehát Szolnok megye, Turkeve. Megélhetési bűnözőként, mert takarmány, termény, kereskedő volt, és ott sok búzaterem, annak van a szára, a szalma, azt a parasztok lekazlazzák, és akkor azt összevásárolta apám, és voltak ilyen préselőgépei, összepréselt, és akkor Pestre ilyen nagy kereskedőnek, a Klein úrnak, meg nem tudom kinek szállított, ezt jószág alá teszik a szalmát, ló, vagy nem tudom, mi van Pesten, lóversenyre, biztos ott. Szénát meg megetetik a jószággal. Ja, és ezért oda költözött a Nagykunságba, oda vitte az asszonyt, a szerelmesét, ott telepedtek meg. Jól megvoltak egymással. Összesen 12 évet, majd elvitte a háború. Említette, hogy az anyukának az első terhessége után, aztán én pedig egészséges kisgyerek lettem. Igen. Igen. Erről mesélne még, hogy itt milyen körülmények voltak? Hát édesanyám, biztos nagyon féltettek, ilyen előzmények után. Anyuka egyedül volt itt a vadak között, mert az egész család ugye a Kiskunságban maradt. Akkor volt egy apukámnak ilyen fuvarosai, voltak az egyik kislánya, az egyik fuvarosnak a kislánya a gyerek mellé föl volt véve segítségnek, és anyukának, akkor a Böske néninek volt egy lánya, a Kiskunságban azt itt járt iskolába nálunk, úgyhogy az is vigyázott a gyerekre. Aztán már nem kellett vigyázni olyan nagyon. Akkor már óvodába elengedte az anyuka a gyereket. Aztán megjött az iskola, az kötelező volt. Anyuka meg csinálta a kenyeret, meg szóval a megélhetésünket. Nagyon. Háború után ilyen cserekereskedelem, pénz nem is volt, nem tudok. Ja, volt nagy infláció, nem ilyen bagatel, mint most, hanem olyan, hogy milliópengőket gyártottak. És akkor ilyen cserekereskedelem volt, és anyuka megvette a tanyasi asszonyok birkát fejtek, a birkatejből nagyon jó sajtokat lehetett csinálni. Megvette a sajtot az asszonytól, eladta a városi embernek, Pestre följött, Józsi bátyám itt Pesten volt, és vett, nem pénzért adta el, vett rajta ilyen gyönyörű konyharuhákat, amiben a parasztasszonyok csinálták ezeket a sajtokat. Tudom, ilyen dolgokkal foglalkozott.
többek között. Na, sok mindennel igyekezett fönntart, meg voltak háború után, hát itt maradtunk ruha nélkül, minden nélkül, és akkor voltak ilyen amerikai szeretett csomagok, UNRWA csomag, nem tudom minek a rövidítése, és akkor küldtek ide a hitközségnek is UNRWA csomagokat, amiben ilyen levetett, még hordható ruhafélék is, meg valami nagyon finom csokoládé volt. Na és akkor ezt meg lehetett nem venni, hát nem volt, hanem válogatni nekem ilyen, neked olyan, és akkor az anyuka szerzett egy amerikai haditengerészeti valami gyönyörű szövetnadrágot, sötétkéket, olyan anyagból, hát az gyönyörű volt. És akkor azt szétbontotta, és a Tinka néni, a szomszédasszony meg Varóné volt. És olyan rakott szoknyát csináltak nekem belőle, hogy a nyála csurgott a embereknek ott, akik látták. Szűk volt az anyag az, hogy rakott szoknya legyen, hanem ilyen hólokat vasaltak bele, tehát egyszer kifelé volt, egyszer befelé volt. Ilyen élire vasalt, gyönyörű szoknya volt. És akkor kötött az anyuka hozzá, maguk a parasztasszonyok lenyírták a birkának a gyapjúját, büdös, kakis, lanolinos, összetapadt grongy volt. Azt beletették az asszonyok vízbe, és lúgot tettek rá. Egy ilyen zsíroldó anyag. Főzték avval, gyönyörűen kijöttek ezek a piszkok, meg a zsírodék, és akkor kiszárították, így fölszálazták, volt ilyen kis kézi masinájuk, kartolták. Akkor így kifésülték azokat a roncsos, lonypos, nem tudom mik ezek, ilyen fürtöket kifésülték. Akkor a kifésült gyapjúszálak egyfelé csoportosultak, azt megfonták ilyen lábbal. A megfont szálakat föl voltak így motringolva. A motringot így tartotta a gyerek a kezén, anyuka föl gombolította egy gombózba. Ja, előbb még a motringba volt, a motringot belerakták ruhafestékbe, avval megfőzték, gyönyörű színeket hoztak ki, piros, zöld, mindenféle. És akkor azt föltekerték és megkötötték. Olyan pulóvereim voltak anyukám, a nyála csurgott, aki látta, olyan. Ezt az anyuka végig ilyeneket csináltak, meg nem csak az anyuka, a korabeli szorgalmas hölgyek, igen. Mondom, az egy gyönyörű ruhadarab volt, a sötétkék szoknya különböző pulóverokkal, igen. Meg úgy jártunk, já, Istenem, korcsolyázni, mert volt nagy kultúrélet ám Turkevén. Befagyott a keresztgödör, ami egy ilyen vályogvetésre a földből kiszedték a földet a lyukból, és maradt helyette, nem tudom, mit táplálta, valami helyi víz, meg az eső beleesett, és egy nagy tó maradt. És akkor a tó befagyott, és akkor az volt a télen a korcsolyapálya,
volt mester, aki hízlalta a jeget, ráöntött vizet, akkor az ráfagyott, és mi oda jártunk korcsolyázni, és ilyen kötött zokniba anyukám deszidott a Sárika engem. Eddig tartó kötött zokniba, aminek ilyen bojtocskák voltak, mint az osztrákok, azt hiszem az osztrák vadászok. Azt mondtam, megállj, büdös dolog, majd fog fájni a térded, hát protézisem van, úgyhogy igaza lett neki. Na, ilyeneket játszottunk. Ez volt a felszabadulás után. Az is egy érdekes, nehéz korszak volt, de érdekes volt. Az új teremtése az mindig életet visz, az mindig fontos dolog. Igen. Hát ilyen ez a Turkeve. Jó. Akkor említette, hogy itt említette a felszabadulás utáni Turkevét. Igen. Mesélne még erről? Igen. Kicsit nosztalgiám van még mindig Turkeve iránt. Most volt itt egy asszonyka, egy Nurnix néni, egy 79 éves, azért jött föl, mert ajánlták, mert ő már vigyázott betegre, és éppen akkor az én vigyázóimmal baj volt. És följött a Talpalló Piroska, akivel sokat beszélgettünk, se nem lát jól, se nem hall jól, akkora nagy darab állat, mint én, cukros is, bóvó, borzasztó, hogy hát egy könyvtárszakot végzett, szóval egy nagyon érdeklődő, de hát vigyázni valakire már rá kell vigyázni. És vele egész idő alatt itt volt, vagy egy hétig beszélgettünk a kevi dolgokról. Nagyon bennem él most. Olyan, mint én ottani ismerőseim. Jámbor, indifferens, nem verték a nyálukat, emellett a rendszer mellett se, nem voltak különösen elkötelezettek az előző rendszerre. Van egy munkamoráljuk, van egy egyéb emberi tartásuk, rendes emberek. Na és akkor én hát igyekeztem nem akárkivel barátkozni, magamhoz való, az osztálytársakkal én nagyon jól kijöttem. A gyerekek szidnak is, hogy én kikkel barátkozok. Én szeretem a természetes embereket, nagyon-nagyon jó barátságok szövődtek korombeli gyerekekkel, akik már alig vannak sajnos, de egy jó ízű beszélgetésre, vagy akár egy szívességre egymás iránt hajlandóak vagyunk. Különösen összejártunk, vagy 10 a kevi lányok közül, akik föl arra szóltak ezért-azért Pestre, és akkor volt egy ilyen baráti társaságunk. Amikor mi gyerekek voltunk, nem a tévé, meg nem a kütyükkel, hanem voltak ilyen névnapok, meg születésnapok, közös összejövetelek. Na, ilyesmiket csináltunk itt is, stilizált körülmények között persze, és akkor a 10 közül valakinek mindig volt névnapja, leültünk, egyik pogácsát hozott, a másik papucsot, ezek kevi specialitások, és főzött a másikunk
és jól éreztük egymással. Énekelgettünk, beszélgettünk, pletykáltunk. Mindenből ember lett ezek közül, és értelmes, jópofák. Na ez volt a barátságnak. Nagyon sok értékes ember van ám vidéken. Azt hiszük, hogy csak itt Pesten élnek, nem igaz. Más élettempó, olyan hagyománytisztelők. Megmutathatok egy kevi újságot, mert küldik utánam. Szóval kultúrigényük is van, meg ilyen önfenntartó társaságok vannak. Önmagukból kézi munka, szakkör, meg film barátok klubja, meg szóval csinálják a kis helyi kultúrát tisztességgel. Persze akkor miért jöttem el, mert azért ott nem élnék már. Nem. Hát most meg már oly mindegy, hogy hol élek, legyen egy luk, ahova behúzom magam, és jöttök látogatni, ennyi az élet. Kevi, Turkeve. Írtam egy összefoglalót, egy dolgozatot a kevi zsidókról. Igen. Mert ez kegyeletből még, hogy hányan, kik voltak, mire emlékszem. Volt egy történelem tanár lett, a Szilágyi Karcsi, kortársam, kicsit öregebb, és az nagyon szépen földolgozta ezt a gyülekezetet, hogy úgy mondjam, meg a háborús állásfoglalását a főjegyzőnek, meg a lópikulának, szóval hitelesen, szépen földolgozta. Úgyhogy kicsit ezekre támaszkodva, és a helyi emberek ismeretébe írtam ezt most ott tartunk, hogy Kevbe egyetlen zsidó nincsen. Vagy meghalt, de elbicikliztek onnan Pestre, vagy Izraelbe, vagy Amerikába. Egyetlen egy nincsen. Valami 360 ember közül. Igen. Na, ennyit. Hagyományőrzésről elég volt. Engem megbecsültek, ahol dolgozgattam, ahol előfordultam. Ez nem volt kérdés az utóbbi évekig. Nagy darab, tisztességes, egyszerű ember voltam, soha nem volt nekem ebből konfliktusom. Nem. Amikor volt, azt lerendeztem direktbe, és csönd lett utána. Volt egy elkeseredett kis kolléganő, aki igencsak, hát így klasszifikálta emberiséget, hogy zsidó, nem zsidó, meg hogy ki milyen. És akkor megbeszéltük vele, és a legjobb barátok lettünk a végén. Nagyon tisztelt engem. Erzsike meghalt szegény agytumorba. Vége. Úgyhogy nem igyekeztem én nem behódolni, mert soha nem éreztem magam egyenrangúnak. Azért. Szóval egy nagyon vicces dolog, hogy ugye megszűnt a zsidóiskola, azt meséltem, és akkor a református állami iskolába nyertem fölvételt a 4. pár hétig, ugye, és akkor a
gyerekek akkor mentek konfirmálni. Azt nem tudom pontosan micsoda, de valami vallási szertartás, olyan, mint a zsidóknál a bár micvó, hogy fölnőtté kell valami szent dolgokat megtanulni, vagy valami, mit tudom én, vallástörténetet megtanulni, és akkor abból azt tudni, és akkor a templomba fölnőtté avatják, mit tudom én, a 10 éves gyereket. És az osztály ment konfirmálni, és engem is. Hát, mint a többi gyereket elvittek a templomba. És kérlek szépen, volt egy nagyon jó barátnőm, a Osváth Szöszi, nyugodjék békébe, és egyszer már fölnőttek voltunk, azt mondja, hát te konfirmáltál, mondom, ne hülyéskedj már, csak ott voltam. Hát higgyem el, hogy én konfirmáltam. De anyukám, én bennem ez olyan visszhangot vert, hát én konfirmáltam, hát én ezekkel a gyerekekkel egyszerre konfirmáltam, én fölnőtt, bár van zsidóknál is ilyen, a bát micva. A bát micvám az nem volt, meg a gyerekemnek bár micvója nem volt, akkor nem illett ilyennel foglalkozni. De nagyon önérzetet kaptam ettől, hogy én konfirmáltam. Hát aztán megbeszéltük a Szöszivel, hogy én csak ott voltam, hát nem konfirmáltam én. De olyan nagy önérzetet adott én nekem, hogy konfirmáltam. Nem, ez egy furcsa életérzés, szóval én fölnőttem, beilleszkedtem, de igazából én nem idegen maradtam, idegen. Nem voltam vallásos, mert azt se először tudtuk a héber betűket kisellemibe, mint a magyar. Mai napig nem tudok olvasni héber betűket. Elmentünk egy-egy nagy ünnepen a templomba, csak az, hogy halljuk, hogy énekelnek. Van a Jom Kipur, az a valamely a nagyböjt előtti. Nem tudom, melyik ez. Az őszi ünnepek egy része. Oda mindig elmentünk. Ennyiből állt a meg hát furcsa, felszabadulás után furcsa kis közösség verődött össze, mert egy páran visszajöttünk. De nem volt zsidó templom, mert ha azt hiszed, hogy üldözési mániám van, hát kikérem magamnak, nincsen. Turkevén egyetlen egy bomba esett le, vagy valamilyen lövedék, és az a meglévő zsidó templomot rombolta le, semmi többet más nem érte. Hát, hogy ez ilyen véletlen nincsen. Na, akkor aztán a hazajött emberek összeadtak valami pénzt, anyukámnak is van elismervény eltéve, valami 10 000 forint, vagy mit. Összeadtunk pénzt, és csináltak egy kis imaházat Kevibe. És nem volt pap. Ilyen kis közösséghez, és a Vilmos Marci bácsi azt tudott olvasni, meg jó dumája volt, az lett kinevezve, megválasztva ilyen előjárónak. És akkor az imádkozott, elmentünk az imaházba, mert befértünk, és van egy olyan snóderozás, nem tudom, tudod-e? Tehát föl lehet ajánlani
közösség részére javakat. És akkor a pap mondja, hogy lehet, és akkor mondják a hívek, hogy ő 3 forint 60 krajcát. Akkor a pap elmondja, a rabbi, hogy a Krausz Judit néni 3,60-at ajánlkozott a hitközség számára, és akkor a Marci bácsi nagy kajás volt, nagy munkamester, és azt mondta, hogy és a, mit tudom én, Polacsek Pista bácsi ajánlkozott, egy bödön disznózsírt ajánlott föl a Kile javára. Úgyhogy ilyen volt a hitélet, nem volt igazi, de hát volt azért, igyekeztek összetartani, de mondom, vagy Amerikába, vagy Izraelbe, vagy Pestre elszivárogtak, úgyhogy írmagja sincs. Na és van egy nagy emlékoszlop, az a második világháború, Szturkevén, már elhaltjainak a emlékére, és föl vannak név szerint sorolva, és a Ercsei Béla csendőrszázados élt ettől addig, Krausz József takarmánykereskedő élt ettől addig, ott vannak a háborús bűnösök, meg a mártírok egy oszlopon, ez mind halott. Úgyhogy így végződött a második világháború, majd most nem tudom, mi lesz. Tudod, hogy érintett, azt említettem, hogy nem vagyok elég nyugodt sok mindenért, ezért az izraeli-arab háborúért. Kint van ennyi idős kis lányunokám, mint te, vagy egy kicsit kisebb. Kint van, kint él, hát 2 éve ott él kint. A fiúja be van hívva, mert tovább. Szóval mindenki be van hívva most. És én nekem meg fogsz vetni, de az enyémekkel kell éreznem, de hát látni azokat a kis nyomorult gázai, gyönyörű szemű kölyköket, akik vonulnak ki a pusztába. Szóval ez nem egy egyszerű móka. És nincs megállás, és nincs igazság, és nincs megegyezési lehetőség. Nincs. Viszont olyan antiszemita hullám van világszerte, amit ez provokált most. És az eltörpül, hogy ki kezdte. Maradt, ami van, a romok meg az emberhalál. Most akit nem lőttek meg, a sok halott bomlás termékeből, hát olyan országos járvány lehet, hogy kimondhatatlan. Meleg van. Beledobálják a tengerbe, elásni nem tudják. Mi? Jó, említette, hogy volt ez a sas behívó, amikor édesapját behívták. Mesélni még erről? Hát én csak keveset tudok, csak az ilyen valaminek a rövidítése lehet az a sas, hogy azon nyomba menni kell, és akkor nem volt mese. És többször behívták apukát, meg hát nyilván a többieket is. Jaj. És említette, hogy 42 őszén látta utoljára. Igen. Endrődön el valahol közeli városkába megálltak,
és oda elmentünk anyukával. Őszi ünnepek voltak, tudom, vittünk bárheszt, lesütött libamájat, ilyen paradicsom, paprikát, és egy parasztháznál vettünk ki valami szállást, és ott lelomoltunk, és apuka is odajött. És nagyon disznóságot mondok, de biztos találkoztak, tehát nyitva volt egy ágy. Én nem tudom, hol voltam, tehát találkozhattak, megcsókolhatták egymást. És aztán kikísértük egy ronda kis vidéki pályaudvar. A ház előtt ilyen nyitott veranda, aminek volt tetője, de fala nem. És anyukán egy kis szürke kalap volt, akkor ilyen fátyol volt a kalap előtt. Láttál olyat? Igen. És a kalapjára rá ereszkedett egy pók, arra emlékszem. Igen. És aztán integettünk. Akkor láttam utoljára. Ez 42 őszén lehetett, akkor vitték ki őket, és mert 43. januárba datált az a cédula, amit megkaptunk, hogy a milyen harci tevékenységek között eltűnt. Nem az, hogy meghalt, csak hogy eltűnt. És akkor ennyi. És az én uram, aki egy nagyon precíz pali volt, valahonnan érdeklődött, mert akkor voltak már ilyen érdeklődési lehetőségek, a Honvédelmi Minisztériumhoz kiírt, hát nem találták a nyomát, hát puskagolyóhoz nem, elismervényt nem mellékeltek. Ennek anyagi vonzata volt, mert az államnak kellett fizessen valami hadiárváknak. Igen, hát ez nem lett holtányil, ez azt tudom, nem lett holtányiltanítva soha, mert az anyuka nem is engedte volna talán, még ha akart. Mondom, évek múlva még a nagy szemeiből könnyesek lettek, úgyhogy várta mindig, hogy hát ha, de jött is, vagy 10 évvel ezelőtt találtak valami hadifoglyot, hazahozták Magyarországra, Oroszországba. Hülye volt, már öreg volt, már nem tudott magyarul, aztán még megtanult, de meghalt már, megtalálta vidéken a hozzátartozóit, igen. De hát ezek mesék már csak, de ez egy dokumentált dolog volt. Igen. Aztán említette, hogy anyagi gondok voltak, miután édesapja meghalt. De hát anyuka valahogy mindig kicsinálta. Volt egy apuka, még vásárolt egy darab földet, most kapok még utána használati. Eladtam, várjál csak. Megvette az állam ezeket a kis földeket, földi járadékot küldenek érte. Kérlek szépen, hogy majd ott telepet csináltati ezeknek a présgépeknek, hogy ott majd a határba nem lett semmi belőle. A föld megvolt, és vetettek vályogot. Tudod te mi az, hogy vályog? Sárból, meg szalmából, úgy ilyen formába kiöntenek. Tégla alakú egységet, és akkor a napon kiszárad, és ebből építkeznek. És megvolt a
kivetett vályog, megszáradva, össze volt egy nagy kupacba rakva, de nem lett már semmi építmény. Elvitte a történelem, hogy finom legyek. Na, mire kezdtem, nem tudom, nem érdekes. Nem érdekes. Ja, hogy miből éltünk, hogy ez meg volt a telek, de ez nem hajtott, be volt vetve lucernával, azt lekaszáltatta anyuka, azt lovak megették, azt hiszem, el lehetett adni. Akkor volt egy cséplőgépünk, meg egy traktorunk, meg egy gépész volt hozzá. A gépész is katona volt, be volt hívva, de fenéken lőtték, és betegszabadságra. Meg elengedték talán a katonáiktól, úgyhogy az üzemeltette a cséplőgépet, meg a traktort, és avval járta a határt, és ebben bércséplést csinált, arra szükség volt. És jól átrázta az anyukát, de adott is az anyukának egy részt a keresetből. Természetben naturál gazdálkodás ment, nem forintot adtak, hanem 5 liter vagy 5 kiló buzát, vagy 3 zsák rozsot, attól függött, hogy mit termeltek, igen. És akkor ebből anyuka, malacot hízlaltunk, ne félj csak, bizony. És akkor azt meghízottan eladta az anyuka, meg levágtuk a másikat. Hát ilyenekből ügyeskedett, soha nem éheztünk, nem. Hát kivéve, amikor deportálva voltunk, én akkor sem. Mondom, mert ott is ügyeskedett az anyuval, mindig buherált. Drága kicsikém. Nem. Szóval mindenkinek pénzhiánya volt akkor, hát városban különösen. Az ilyen pesti nagyságák hordták le a kis kopott kis prémjeiket, akkor egy libáért itt hagyta a kis koszlott bundáját, hogy mibe járt, aztán nem tudom, vitte a családnak a libát, meg ilyen önfenntartási dolgok voltak. De nem volt, szóval irigykedés nagy nem volt, mert mindenki csóró volt akkor, igen. Említette, hogy akkor 44-ben bejöttek a németek. Igen. Mesélne erről az epizódról? Igen. Hát nagyon csinosak voltak, meg ilyen dzsippeken jöttek, elegáns, tiszta fiúcskák, fiatal emberek. Hát nagy riadalom, de nem. Ágika? Nem. De hogy inkább csodálták őket, nem köbdösték, nem éjjenezték. A falu tűrte, hát ott végigmentek a jó utcákon, már 2 nagy főutca volt, aztán a többiek is. Ott közlekedtek, és én nem tudom, hogy hol álltak meg, vagy hol szálltak meg, csak bejöttek a németek. Nagyon megijedtünk, addig is zárkóztunk. Nem jöttek lakáshoz ki. Rádiókat le kellett adni. Nem szabad volt, nem csak külföldet, hanem a zsidóknak, azt hiszem, azt le kellett adni a rádiót. Meg hát, mint egzisztencia, ki lettek radírozva. A kereskedőt azért, az ügyvédet azért, az orvost azért, mindenki. Nekünk nem volt mesterségünk.
De szóval Keviben nem voltak ilyen nagy pofázások. Megalakult, ott is van nyilaspárt. Igen, Istenem. A Duca náci, az volt a nyilaspárt vezetője. Szegény meghalt a háborúba, dicstelen körülmények között a legjobb, a kislányával legjobb barátnők voltunk. Hát háború után a náci már nem tartozott sehova. Ő megúszta az orosz frontot, Németországba ment ki, mint jó, mit tudom én, párttag, és hazafelé jövet, háború után fölborult velük a teherautó, és úgy halt meg a nácinak. Ez az isteni igazságszolgáltatás. Nincs ilyen. Vagy meg tud maradni az ember, vagy nem. Vagy tud alkalmazkodni a környezetéhez, ha nem, akkor menjen el onnan, és alkalmazkodjon, akihez akar, nem? Nem volt az különösen nehéz, de önmegtagadással sokszor járt. Nem. Én nálam úgy csapódott le ez az egész, hogy olyan bizalmatlan vagyok. Én jó, barátkozok, én nagyon szívesen mindenkivel, de vannak magánszférák, amik nem. Azért kérdezősködtem nálad is. Nem szabad. Nem szabad, nem érdemes. Inkább úgy mondanám. Most meg már, anyukám, addig alszok, ameddig akarok, azt csinálok, amit nem jegyeznek, már nem érdekes. Én úgy érzem magam, mint a vények, amik úgy fönt vannak a felhőben, már ott érzem magam, de itt már nem vagyok jó semmire, ott még nem vagyok. Nem érdekes. Amikor látlak benneteket, az egy jó dolog. Bejön valamelyik gyerekem, vagy telefonál valamelyik unokám, így ebből élek. Na mondjad, valamit akartál csak. Igen, bocsánat. A szó özönöm. Hogy tetszett említeni, hogy Keviben nem voltak nagy pofázások ebben az időben. Mesélne még erről? Hogy az emberek Igen. nem, ilyen nagy acsarkodások nem voltak, nem. Legfeljebb nem állt szóba az emberrel, aki nem akart. De én nem, anyukámnak egy pár jó embere volt, hát azokkal tartottuk továbbra is a kapcsolatot. Volt, akinek a szobabútorokat ide-oda elhelyezett az anyuka. Azt mondta, jó van, Mariskám, ha hazagyűvünk, majd visszahozza, ha nem, akkor majd legyen vele boldog. Így adta a Rékasi Péter bácsinak, a Ferenc Mariska néninek. Végén megkaptunk. Hát, na jó. Jó, hát nem hasznos a háború. Keviben nem lőttek szét, semmit mondom, kivéve a zsidó templomot. Másik barátnőm, aki itthon vészel, tehát az is szörnyű dolgokat mesél, mert ők meg látták, hogy milyen cirkuszok voltak, mikor bejöttek az oroszok, hogy hány menyecskét becstelenítettek meg hogy hányat lőttek agyon,
mert hát volt olyan is, hogy nagyon lőtték, és nem volt koporsós, és egy ajtófélfára fektették rá a holtat, és úgy vitték ki a temetőbe. Itt mindenkinek megvolt a magái. Azt imádom, a Bayer Zsolt nekem egy emblematikus figura, azt meg tudnám pofozni. Bizony Isten, vagy fenéken rúgni, szóval pimasz szemtelen, és neki az volt a fő problémája, hogy a barokk szekrényiket elvitték. Igen, és hát ilyen veszteség érte őket a háború idején, a barokk szekrény, hogy az anyja úristenit azt azóta is fröcsög belőle a rossz indulat, a mindenkinél mindent jobban tud. Igen. Azt fenéken tudnám billenteni. Most nagyon ő, meg a Bencsik, meg van még egy-két a haverjai osztják az észt. Szeretem, illetve nem szeretem, mert már vigyázni kell a dumájukat, de most olyan megértőek a zsidókkal szemben, igen. Tenyészteni kell biztos azokat, hogy legyen kit utálni a továbbiakban. Említette, hogy voltak korlátozások, ami a zsidókat. Igen. Mesélj még erről? Hát ilyen, hogy azt hiszem a boltokat bezáratták, akkor, hát mivel a kétkezi munkást azt nem záratták be, volt olyan is ám a zsidók között bádogos, vízvezetékszerelő, ezek találtak munkát. De aki az ügyvédnek elvették a szólásszabadságát, meg nem tudom, orvosnak, nem tudom azt mennyire korlátozták, hát beteg ember az mindig van. De szóval egzisztenciákat megnyírbáltak, azt tudom. Hát nekünk nem volt, úgyhogy nem volt mit. Azt említette, hogy nem bántottak bennünket. Nem. Ilyen, hogy köpködés, vagy ilyesmi. Nem volt. Nem. Ez volt a nagy bánatom, a Mikács Erzsike, mikor a macskát megfenyegette a sárga csillaggal. Nem tudom az anyuka hozzáállását, ezt nem beszéltük meg. Azt tudom, hogy hazajöttünk, utána belépett az anyuka, egy ilyen kis piros könyve volt, Magyar Kommunista Párt, ez volt rá. És akkor úgy szervezték be, hogy jöjjön csak nyugodtan, mert a kisnyilas meg a másik kis ember megfér egy pártba. Szóval beléptek a kisnyilasok is. Igen. Aztán nem tudom, sokáig ilyen kis bélyegei voltak az anyukának, aztán a könyve itt van mai napig is. Nem volt nem volt egy harcias némber, csak az igazság ide húzta ezek közé. De primitív volt az ottani. Egy gyülekezet is, mert mondom, ilyen vegyes felvágott, nem volt ott szervezett munkás kevibe. Pestről jött le valami Schuster, az volt a turkevei párttitkár. Igen.
valami pesti munkás ember. És akkor említette, hogy nem volt szervezett Nem. mozgalom, vagy Hogy? semmi nem volt szervezett kommunista? Én lehet, hogy csak kiestem a forgalomból, nem. Nem. Az iskola meg szóval a városi, hogy mondjam, ilyen hivatalok, azok voltak. Nem. Lehet csak mi nem voltunk benne a forgatagba, hát én semmiképpen nem. Viszont úttörő voltam, az akkor divat volt, meg cserkész voltam. Cserkész csapat indult, mikor még negyedikesek voltunk, az alatt a pár hét alatt, és akkor cserkész lettem, automatice, viszont akkor alakult a úttörő mozgalom, és átvettek, vagy mit tudom én, szóval lelkes úttörő voltam, kék nyakkendő, sőt, volt ilyen tanulókörünk meg. Hát ez már komoly szervezet volt a úttörők. Volt fölajánlásunk, cédulán le volt fektetve, hogy mit vállalunk, hogy nem sugunk, nem puskázunk. Ez volt a felajánlásunk. Meg volt saját kis falunk, fal részletünk, amit mi egy őrsönként díszítettünk, igen. Madarász Kati, hallottál róla? Népdalénekes, nem létezik. Na, az osztálytársam. Igen. Régi dolgok, ezek anyukám, Ósdi. Jó. Menjünk tovább, vagy tartsunk egy kis szünet? Ja, anyukám, ahogy ti nektek. Akkor utána említette, hogy a gettóba költöztek. Igen. És említette, hogy nagyon csinosítottuk a házat. Mesélne még erről? Édesem, hát ahogy kinéztek azok a házak, kis vityillók, és akkor hoztuk ki mondom, az Ilus néni saját gyártmányú kézi perzsákkal jött ki, és fölrakta a kis búbos kemence oldalára, meg hát söprögettünk, meg rakodgattunk, amit lehetett, persze. Erre a perzsa szőnyegre emlékszek. Aztán tetszett említeni, hogy itt nem lehetett ugyan kijárni, de hogy jól be voltunk ágyazódva a környezetbe. Ezt tetszett. Igen, nagy, szép szavak. Hát az, hogy mondom, a Rékacsi Péter bácsi nemzetőr karszalaggal bejöhetett a gettóba, és akkor ő kosárba hozta be az ennivalót. A másik, szóval jó emberek voltak, de nem éheztünk mi, meg tudtak bizonyos időközönként vásárolni. Kunmadaras, úgy hívják azt a falut, ahol volt a háború, fölszabadulás után ez a pogrom, amelyről könyvet írtak, nem tudom a címét a könyvnek, és megtörtént esemény, és akkor a környéken is voltak ilyen atrocitások, ilyen széles, piros, festékes betűkkel föl volt a házfalára nálunk is valami gyalázkodó megírás, meg több zsidó házra. Ez már 40, hát biztos még 45 volt. Hosszú egy év. 45-ben május táján értünk haza, mert láttam a májusi felvonulást.
még Pesten, és utána mentünk Kevibe. Hát attól még vagy decemberig még lehettek ezek a cécók. Sajnálom, tyúk eszem van. A könyv, olvastam is, valami szörnyű nap, vagy az a sok szörnyű nap. Egy 10 éven belül most jelent meg egy könyv, dokumentum erről a dologról. Na mondja, én egyébként kívülről tudtam ezeket a dokumentumkönyveket, 10 évesen végigolvastam, ami akkor aktuális volt. Most hirdetnek a tévébe, vagy a laptoponnál. Nyiszli Miklós, Mengele orvosa voltam, boncoló orvos. Én azt akkor olvastam eredetiben. Nem, most reneszanszát éli ez a téma. Hát, ilyettükben összetartanak talán, akik eddig szabadon éltek. Na. Említette, hogy a szörnyű élmény volt, amikor a falun keresztül mentek. Igen, az szörnyű volt. Mert kint volt a gettó, ugye, a városnak egyik széli, és egy más irányba, a falu másik szélén volt a vasútállomás, közben egy szép nagy köves út, kocsi út vezetett ki, és ott bandukoltunk szép tömött sorokba, egy csendőr kíséretében. De senki, érted? Nagy pofájú emberek, hogy megkérdezték volna csak, hogy nem szégyelli bátyám, vagy mi akkor leütév, vagy mit. Egy ember nem. Na, így volt, édesem, én se csináltam mást. Csak alulról kritizálok. Aztán említette, hogy csak nézelődtek az ablakokból. Igen. Az emberek. Igen, nem tapsoltak, nem örültek. Belül lehet, hogy megelégedettek voltak az eljárással, de nem volt ilyen rossz indulatú ugrálás, megjegyzés, semmi. Én legalábbis ezt így emlékszem, viszont az, hogy a anyukával együtt jártak egy társaságba, a Bense ügyvédné, meg a Lópikula, és ott fényképeztek bennünket az állomáson. Hát lehet, hogy kellett, hogy majd megmutassák, hogy ők mennyire velünk éreztek, de szerintem inkább a vicc kedvéért, hogy legyen egy vadász élmény náluk. Látta ezeket a képeket utána? Nem. De hát nagyon szép kép nem lehetett. Mi a kis rongyainkon, vackainkon, a vagonnál. Aztán akkor említette, hogy a cukorgyárban voltak már, igen. És hogy itt légiriadók voltak, és pánikba estek az emberek, és mesélne még erről, hogy... Rémes volt, rendszerint sötét volt, már este volt. Volt lakója a gyár szobáiba is, emberek voltak,
Bizony, ahányan befértek. És akkor az udvarról behajtottak bennünket rendőri, vagy csendőri, vagy nem tudom milyen intézkedéssel, be a udvaron lakókat is a gyárba, a szobákba. És gondolhatod, volt, akinek a lábára léptek, volt, akinek ráestek, zsúfoltság volt, üvöltözés, félelem, sötétség. Borzasztó volt, ez volt. Ott őrjöntünk egy rakáson 1-2 órát, akkor aztán szóltak, hogy légiriadónak vége, és akkor kijöhettünk a sárba megint csak. Nem baj, elmúlt. Az egyik sarkon lerakva rongyhalmaz, akinek nehéz volt a zsákja, a pulóverjét, vagy a fölösleges jéger alsóját, ott lerakta. Igen. És kint találkoztam egyfajta kendővel, amit ott szedett föl, onnan szedett a Friedman néni, mert az egy jó kendő volt, neki olyan nem magáévá tette. Tehát az volt a korai ilyen turkáló, onnan szerezte be a ruhácskáját. Akkor említette, hogy itt a Rasdorfi gyárban itt a gyerekek bandáztak, hogy ilyesmik voltak. Mesélne még erről, hogy ez milyen? Hát édesem, unatkoztunk, fáztunk, volt, aki éhes volt biztos. Hát nagy rablásokat is csináltunk, hogy nem. 40-en voltunk egy barakba. Öreg, fiatal, nagymama, kisbaba, minden. És a Sütz néni, az a karcagi főpapnak volt a felesége, de azt hiszem, de gyomorbajos volt, és hozott magával egy doboz köztlinkekszet. Az egy szép kerek kekszféle. És azt fölrakta egyik szekrény tetejére. És a pricsek emeletesek voltak. És kiszúrtuk a kekszet, észrevettük, és akkor rablóbandát szerveztünk. Volt, aki megállt a földön, volt, aki a nyakára fölmászott, vagy a pricsen nyújtózkodott föl, és a szekrény tetejéről egyenként adogatták le a kekszeket. Hát a sor végére, mire elért, az 8 gyerek volt, vagy 5 gyerek legalább. És bizony ezt többször megcsináltuk, úgyhogy megettük a ennivalóját a diétás kostya. Én a köztlinkexből nem ettem, viszont a fűtőháznak a Herr Kindli volt a főnöke, és a Herr Kindli úgy járt be civilbe a
környékről, és nagyon gondos felesége volt, mindig adott ennivalót hozta a Kindi úrra. Éthordóba, és egyszer mákos tészta volt, és kirakta, nem a fűtőházba tartotta, hanem hűlni, kirakta a hűtőház fűtőház elé, hűlni, kihűlni a megmelegített mákos tésztát, és sajnos én nem voltam ott megint csak, pedig mai napig szeretem a mákos tésztát. A gyerekek fölfedezték, és azt is ellopkodták, meg ették, hát hogy mennyire. Mi maradt a Kindi úrnak, nem tudom, de jól tették. De hát ilyen rablások voltak, és valamit még raboltunk, már azt nem tudom, de anyukám azt mondta, hogy sajnos ő rájött, hogy egy rablóval nem tud egy ágyba aludni, mert mi egy pricsen laktunk, nekünk, hogy ne haragudjak, igazán, de ő nem ilyen erkölcsi fertőbe, ő nem vesz részt, úgyhogy szépen összecsomagolta a kis holmat, a kis hátizsákomba, egy pizsamát, meg a valamit, és azt mondta, hogy oda menjek, ha rabolni akarok, ahova akarok, de ő nem tud velem élni egy ágyba. Úgyhogy nekem nem az volt a problémám, hogy el kell mennem, hanem hogy hova megyek. Te jó Isten, hát semmi ismerősem. Úgyhogy ott volt, nem megbocsátott az anyukám. Úgyhogy a továbbiakban se kellett elmennem, de nem vettem részt ezekbe a rablásokba. Nem. Hát nagyon okosan tette, nem lehet szabadjára hagyni egy ilyen éhes kis prolibandát. Külön egymást segítettük, ugye? Hát szóval aranyosak voltunk. Tudod, Maki, Istenem, ha még élnek, Amerikában szőnyeg nagykereskedő az egyik, a másik már nyugdíjas, de olyan helyen él, ahol nyaralni szoktak. Miami Beach. Igen, ezek közül a kis rablók közül. Polacsek gyerekek. Hát velünk volt a Hochman Jóska, meghalt, az hegedű művész lett. Anyukámnak jó kis énekhangja volt, és a Jóska borzasztó muzikális, és szenvedte ezt a bezárást. És akkor mondta, hogy Sári néni, tessék énekelni, a nem tudom micsodát, és akkor a Sárika énekelte, a Jóska meg élvezkedett, igen. Ez egy édes história. Ki lehetett járni helyesebben, kivitték, aki megbetegedett a lágerbe, Bécsbe, a kórházba. Kivitték, ott hagyták, és akkor utána visszahozták gyári autóval. És ez egy kis szabadidőt engedett, mert amíg ott volt hagyva egyedül, az nem mindig az orvossal ült, hanem kimehettek a Práterbe szétnézni egy kicsit, vásárolni, hát ha volt miből. Na, a barak lakói, hát lopkodtuk, nem én, hanem a fölnőttek, amit lehetett, ilyen pici kis marmaládokat, papírdobozba becsomagolva. Ez a frontkatonáknak készítették itt a gyárba. Ebből így gyűjtöttek magánúton össze, lopkodtak a lakók, egy mindig volt,
és akkor összegyűjtötték, összeadták, és odaadták az egyik betegnek, aki ment be Bécsbe, aki ment a kórház után még a Práterbe vásárolni, és a marmaládból a Jóskának egy használt hegedűt vettek a Hoffmann Jóskán. Bizonyám, ezután énekelhetett a Sárika, mert a Jóska meg hegedált. Szóval azért ez izgalmas dolog volt, és a Jóskáék nem fölszabadultak, hanem valahol hozta a kis holmiát, inkluzíve a hegedűt is magával a Jóska, és lelövöldözték őket útközben, és a hegedűbe ment bele a lövedék, nem a Jóskába. Szóval történtek dolgok azért nagyon. Igen. A másik pedig a Tauber Nani, aki itt lakott ebbe az utcába, ahol mi véletlenül itt találkoztunk. A Tauber néni a férjének az anyukájával, meg a saját gyerekivel volt ott a táborba, és nagyon öreg volt a Tauber néni, és betegecske, és egy talicskával tolta haza gyalog a Nani, a menyecske, a nász, hogy mi a menye, a Tauber néni. Szóval voltak ám mókák. Ez már hazafelé volt. Tauber néni végig ott kint volt. Hát akkor a Kálai néni pedig ahányszor én mosom a fogaimat, eszembe jut. A Kálai néni az már nem gyári munkás volt, ő volt az utcasöprő. Tisztes úriasszony volt itthon Karcagon, itt utcasöprő lett. És műfogsora volt, és hát orvosi ellátás azért hiába, csak Bécsbe volt, meg hát nem up to date, nem azonnal látták el. Na, mostra a kis fogát, és belejtette a WC-be, és borzasztó, és fog kellett, utána nyújt, kivette, lemosta és viselte tovább. Ahányszor én mosom a műfogamat, mindig eszembe jut a Kálai néni. Na, ilyen dolgok voltak. Szóval volt Púrim, az egy olyan ünnep, amikor megünneplik egymást, vagy ilyen megajándékozzák ilyen kis édességgel egymást az emberek, mert örömünnep tulajdonképpen. És akkor hát nem volt nekünk miből sütni, hanem a hölgyek valahogy krumpli, mit szoktunk csinálni? A krumpliból. Ez a... elbaszatoljuk. Krumplipüré, pontosan. Krumplipüréből csináltak ilyen kis tortaszerű dolgot, valamivel kidíszítették, és ilyeneket ajándékoztak egymást. Jaj, meg loptunk ám, loptunk. A barakok egymás mellett voltak, ilyen hosszadalmas, hosszú sorba. Ez a zsidók barakja volt 2, aztán jött az ukránoké, meg volt Szerbiából, hogy kerültek oda, nem tudom, oda ugyanígy, mint mi. Na és voltak ezek a más népek, azok mezőgazdasági munkára voltak kijelölve. Ugyanígy laktak, de kijártak a mezőre, parasztokhoz bérmunkába. És akkor a barakok mögött egy deszkapalánk húzódott, hogy ki se lássunk messzire.
ide arra a kis területre kirakták a mezőgazdasági munkán lévők a hazahozott kis krumpliukat, kis hagymájukat, ezt-azt, amit ők tudtak zabrálni. És akkor mi elindultunk, kiléptünk az ablakon, gyerekek, és akkor abból hoztunk ide, onnan volt a krumpli, ezek szerint. Igen, nagy történetek voltak. Volt egy ukrán gyönyörű, mint egy férfi isten. Egy ilyen, nem tudom miért, fiatalon miért került ide, hogy kerülhetett. Minden esetre az olyan ezek valahogy jobb ellátás, jobb, talán azért, mert nem a gyár dolgozói voltak, kimehettek a faluba. Ez az Iliának hívták, gyönyörű, mint egy Adonis, olyan volt. Szép, magas, szőke, fiatal ember. Úgy berúgott anyukám, ha így kimenője volt, hogy mint az állat, és akkor ilyen nagy esővizzel telt hordók voltak lerakva a csatornák, hogy abba engedjék le a tetőről a vizet. Fölkapta az Ilia esővizes hordót, arrébb rakta, és úgy őrjöngött, táncolt. Borzasztó. Igen, ilyen nem orosz, ezek ukránok. Hogy kerültek, nem tudom, hogy kerültek oda. Említette, hogy a konyhán dolgozott. Igen. Ja, amikor milyen csibészségen kapott az anyuka, meg hogy válófélbe voltunk, akkor hát így nem mehet a gyerek, elzűlik, tönkre megy, hogy valamit csinálni. És megint arrébb raktam. Jó. És akkor volt a konyhának a Frau Fini, aki csinálta, a főszakács volt, mert voltak még szakácsok, és a Frau Finivel beszélt az anyuka, hogy nem kellene egy gyerek segítségre. Hát jó lesz az. Na, minden nap főtt krumpli volt, azt meséltem. Ez a nem tudom milyen meggondolás alapján, ilyen sóba vízbe főtt krumpli darabkák, egy kanállal a főzelék tetején, hát az is terítette a hasat. És ezt úgy héjába főzték meg a krumplit, és akkor kiszedték egy nagy kis ládákba, faládákba, mindenkinek volt egy faládába héjas krumplia, és azt le kellett pucolni, és ez volt a feladatom, meg a krumpli héját a malac hizlaldához elvinni, bizony ez volt a hivatásom. És akkor meleg is volt, jó szag is volt, ennivalót, nem tudom, hogy ettünk-e, nem hiszem, lehet, hogy lehetett abból a főtt krumpliból csipegetni, igen. Mert ami meg megmaradt, azt a malacnak én kellett, hogy kivigyem. Na, és ez egy nagy tragédia. Szóval mindig rejtettem a krumpli héja alá egy-két egészbe krumplit, hogy majd az anyukámnak az milyen jó lesz. És nem hazamentem, hanem vittem a ládába ki a malachoz a krumpli héját. Igen ám, de hátul nyílt a konyha ezen ajtaja, amin ki kellett. És ott sorba álltak már öregek, a Fisch bácsi, meg a nem tudom kicsoda, és az én ládámba bele piszkált a Fisch bácsi is, és
kivette az anyukámnak, eldugott. Ez megfizethetetlen, vagy hogy jóvá tehetetlen dolog volt. Fisch bácsi lehet, hogy beteg volt, vagy csak nagy étkű, de szörnyű volt, mert a ebédlőbe, ha maradt van akinek a tányérján, Szánzsen Fisch bácsi összegyűjtötte, megette. Hát ezek vészkörülmények, vagy szokatlan körülmények. Említette még Terikét, aki csinált egy iskolát. Igen. Mesélne még erről? Igen. A Terka egy exaltált kis hülye kurva volt. Ez, aki kivonult ekkora cicikkel a győztes hadsereget fogadni. De egy jó szívű kislány, engem barátnőinek tartott, sokkal öregebb volt, mint én. Velem nagyon jó tornász volt, és csillagrúgást tanultátok ti. Na, Terka lefeküdt a földre, így a két tenyerit hátra kirakta, nekem rá kellett állni, és akkor itt a feje fölött átemelt. Na, szóval nagy. Egy frászt loptam, de csináltam. És ez a Terka, ez nagyobb volt, mint mi, de azt hiszem, ő még nem dolgozott az anyujékkal, és akkor tele művészi ambíciókkal meg kell. Nem csak bolond volt, hanem tehetséges is. Ilyen gumikötény, amit az anyukáék kaptak, az ilyen vastag PVC anyag, fekete, egyszínű randa, fekete is volt közötte, és akkor a Terka valami ecsettel szép virágokat festett rá, és nekünk, gyerekeknek csinált ilyen kis ajándékot. Megmondom, volt papírt onnan szerzett, hogy amit ráragasztottak a konzervdobozokra. Na hát annak a hátulját, a szabad hátulját összefűzte, csinált nekünk irkát, meg ceruzát, hogy honnan vett, nem tudom. Nem lehetett kapni semmit, csak amit magunk kitaláltunk. És akkor foglalkozott velünk, hogyne, nagyon. Ő már nagy lány volt, annyira, hogy hát sokkal többet tudott, mint mi. Mi meg ott idétlenkedtünk, hogyne. Az Ehrenfeld Jancsitól tudom, de ezt, hogy megérkeztünk 2 teherautóval Bécsből, ahol megvette a gyárigazgató a rabszolgákat Rászdorfba, és meséli, én erre nem emlékeztem, hogy az egyik teherautóval hozták a gyerekeket meg az öregeket, és mi érkeztünk meg előbb, és vártak bennünket már a dolgozók, hogy milyen új munkaerő, és elájultak majdnem, mert a gyerekek meg a 80 évesek szálltak le a teherautóról, azt hitték, hogy ezeket kapta, vagy vette a gyárigazgató úr. Aztán jöttek az anyukáék a másik teherautóval. Istenem! Említettem, amiután elindultak a gyárból, hogy itt már igazi menekültek is voltak, és igen. Mesélne még erről? Anyám, csak azt tudom, hogy olyan össze-vissza lépek, szóval nem voltunk, nem táborlakók voltak, hanem mit tudom, Magyarországról kimenekültek, mikor
megtudták, hogy jönnek majd az oroszok elfoglalni Magyarországot, akkor jobb emberek a németekkel kimentek Németország, ahova mehettek, és innen Németország. Na és akkor vége lett hanem bejöttek az oroszok, Ausztriába talán előbb jöttek be, mint Magyarországra, és akkor az kimenekültek, visszamenekültek, hazajöttek. Tehát ezek voltak a magyarok, meg a jóisten tudja, hogy kik voltak. Tény az, szökött katonák, az biztos, hogy volt. Úgy szökött, hogy leléptek a frontról, és azt, ha elkapják, azt megbüntetik. Igen, ilyenek is voltak. Szóval a nagy tömeg, hömpölyögtünk, és mi is közéjük furakodtunk. És akkor volt a lovas kocsi, meg kis rossz teherautó, vagy motor, ami itt a tömegbe. Ráraktuk a cuccot, nem örültek, mert az másé volt, de megkönnyültek akkor a gyalogosok. Igen. Hát ilyen csürhe voltunk, de hazajöttünk. Haza. Azt említette, hogy megálltak Glincensdorfban. Igen, Glincensdorf. Igen. És hogy ez szörnyű volt. Mesélne még erről? Hát kérlek szépen, a gyárból elindultunk, és akkor az első volt ez a szénakazlas falu. Akkor onnan, hogy mikor indultunk, nem tudom, de egy elhagyott nagy gazda háza lehetett ez a Glincensdorf, mert ott nem volt gazda, de ott volt a konyhafölszerelés, a szobafölszerelés, és ott volt, hát az egy szörnyű, azt nem meséltem, de majd fogd be a füledet, hogy akkor már az oroszok bent voltak akkor már. Úgy látszik, messze volt ez a falu, mert még akkor harcoltak az első falunál, ahol ez távolabb volt. De ott már orosz tiszt volt a házigazda, és voltak orosz katonák a házban. És oda értünk, ja Istenem, és ott egy terített asztal már volt, egy nyalka katonatiszt, nem véres, hanem már megmosakodott. Katonatiszt ült egy nagy asztalnál, meg még vendége is volt, és hogy üljünk le. És leültünk, és kaptunk enni, megkínáltak bennünket asztalnál, székre. Hát szóval ez csodát. És megvacsoráztunk, és ment mindenki, legalábbis mi mentünk egy másik épületbe, ott voltunk, ott voltak a vackaink, és ott, hogy majd ott lefekszünk, el is helyezkedtünk. Ja, Istenem, egy ilyen hálószobába. Az anyukával már én megszoktam a ágyközösséget. Mi az egyik ágyba, kettecskén. A terkájék meg a terikéjék, ez a füzetes bolondnő. A másik ágyba. Elszenderedtünk, és akkor éjszaka így az ablak, földszintes ház lehetett, ablaknál puskalövés hallatszott. Isten!
és még egy puskalövés. Hát fölébresztettendő, lőtte ki a puskáját a küldönc katona, hogy azt üzeni a kapitány, vagy nem tudom mi, Lópikula az a házigazdának kikiáltott tiszt, hogy azt a szép szőke asszonyt keresse meg őt. Hát puskával elkísérte az én anyámat, a gyönyörű szép szőke asszonyt a kapitányhoz. Én nem tudom, én halálra váltan ott maradtam a kettőnk ágyába, hogy mi történt, mi nem történt, biztos nem szivarozni hívta anyukát. Egy jó, hát olyan, nem tudok időt mondani, de jó óra múlva az anyám fogva-cogva, így remegve jött haza és vissza, bebújt az ágyba, és aludtunk tovább. Hogy nem sítúrán volt, nem attól fázott biztosan. Ez szörny, de a Bájer Zsoltnak nagyobb traumái voltak. De én nem azért, mert nem én velem történt, nagyon bántott, de nem lehet mit mondani. Én katona lettem volna, én se lettem volna különb. Csak hát személyes sértésnek fogtam a szép szőke asszonyt. Olyan kis, tiszta, kis helyes, rendes nő volt. Mikor hazajöttünk, volt egy csomó tört család. Volt, ahol az asszony maradt el, volt, ahol az ember maradt el. És a szép szőke asszonynak ajánlkoztak ezek a vén fütyik. Borzasztó féltékeny voltam, borzasztó. Mindent elkövettem, de bizony Isten, üldöztem a férfiket, de hát anyuka nem is kívánta őket, szerette az apot. Voltunk egyszer Beregfürdőn, az ott van szintén Karcag mellett, egy nagy tó, és a tóba így kirakva a szélire ülőkék, úgyhogy bent a béka, kint a ülőkén a lábukat áztató fenek. És akkor, Istenem, jöttek oda leülni mellénk, hát én, mint a anyuka védőangyala, és akkor hoztam a békákat oda a jelentkezőhöz, elzavartam őket. Nem ilyen hülye, túlzott felelősséget éreztem. Azért én voltam a nagy ember. Mikor meg beteg volt, már készorvos voltam, egy lópikulát nem tudtam megmenteni, a fiúktól megmentettem. Szóval sok bukfenc volt egy életen keresztül. Mondjad, anyám, mit nem pofáztam még? Említette, hogy mikor már visszaértek Pestre, és akkor utána találkoztak igazából a nagynéni férjére akartam rákérdezni. Nagynény.
Pista bácsira? Pista bácsira, igen. Igen. És hogy itt említette, hogy itt a Kiskunságban itt szörnyű dolgok voltak, a fehér terror Igen. idején. Mesélne erről? Hát édesem, ezt még, én öreg vagyok, de akkor még én sem voltam. De szóval, hát azt tankönyvbe tanultuk, héja, meg úristen, a szomszédban is lakik egy héja, doktor héja. Na majd megkérdezem, nem rokonok-e? Baki László, Endre László, ilyen rettenetes, hát nem tudom, katonatisztek voltak ezek csak, és különítményeik voltak, és a zsidóüldözésben részt vettek. Olyasmit csináltak, hogy megásatták a sírt, vagy legalábbis a lyukat az emberrel, akire haragudtak, beleállították, és ott kínozták, meg agyon belelőtték. Hát ilyen, de ez sorozatban, szóval nem hát ilyen dolgok voltak. Én is csak hallomásból, de ez szóval szörnyű. Ugye a kis Lemil, addig csöndben lévő zsidó gyerekek, azok természetes, hogy nem idehajoltak, hanem valami. Hát a kommunisták, meg nem tudom, szervezetet szervezkedtek védekezésből, és akkor ez ilyen pogromokat rendeztek ezek a hithű, idevaló nyilas emberek, nem tudom, mi volt a mesterségük. Szóval katonák, de ilyen szélsőséges. Na. És hát ennyit tudok róluk én is. És a Kiskunság híres volt erről a tevékenységről. Annak idején olvasgattam én erről, de már nem tudom, Izsák, meg ilyen nevű faluba. Endre László, Baki László, mi Héja Iván, vagy Héjas Iván. Hogyne. Nem tudok én erről mást, csak voltak ilyen atrocitások szörnyűek. Nem voltam elég. Szóval nem tudok eleget ezekről a dolgokról. Csak a rettenet szintjéig. Említette, hogy megijedtek ez a Kató néni, amikor kiderült, hogy megérkeztek, mert hogy a halálhírű. Igen. Mesél még? Azt látni kellett volna. Megérkeztünk, bájosan bemosolyogtunk. Szép fogam is volt még, anyukám is aranyos volt. És ezek meg csak néztek. Nem szóltak egy szót sem. Kedves, jó rokonaink egy szót sem szóltak, megkövülten néztek. Hanem a Kató, aki elég hiszteroid, szegény már meghalt, a lányuk elkezdett visítani, mint akit nyúznak. És nem értettük a históriát. Hát kiderült, hogy azt hitték, hogy rémeket, vagy hogy szellemet látnak, mert mi már meghaltunk. Mert találtak valami cédulát, amit kidobtunk, állítólag a vagonból, nem is jártunk arra, hogy visznek bennünket, vagy meghaltunk már, vagy nem tudom. Szóval a halálhírünk biztos volt, és akkor egyszer csak megjelenünk a konyha közepén, szóval ez szörnyű volt. Nem tudok többet róla, de a kis arcukra emlékszem. Így néztek bennünket, mi meg visszanéztünk, mint a miskolci kocsonyába a béka. Igen.
szép, meleg kis tiszta konyhájukba ültek, mi meg jövünk a messzeségből, és így fogadni. De a Böske néninek a gyönyörű fiát, ennek a bolondos Kató néninek a bátyját, aki pedig színkeresztény volt, mert ebbe a vegyes házasságba reverzálist kellett adni, hogy a gyerekek milyen vallásúak lesznek. A Lacika miután fiú, az apja vallására lett keresztelve, a Kató pedig az anyja vallására. Úgyhogy a Lacika színtiszta keresztény volt, és nagyon csinos fiú volt, és ilyen kis gentrinek nevelték. Úgy viselkedett, olyan társasága volt, és gazdatiszt volt a végén. És nem tudom, és besorozták úgynevezett fehér karszalagosnak, tehát a vegyes szülejű emberek nem voltak elég fajtiszták, úgyhogy nem sárga karszalagos, mint a zsidó gyerekeknek, hanem fehér karszalagos, hogy nem egy jó fajta. A Lacikát, tehát színtiszta katolikus Lacikát fehér karszalagos munkaszolgálatosnak behívták, és elvitték Borba, az egy részbánya volt, és a Borból hazafelé úton nem úgy szaladta, hogy hajtották őket, agyonlőtték. Úgyhogy a gyönyörű szép 22 éves vagy 23 éves gentri gyerek Lacikát zsidóként apostrofálva agyonlőtték. A Kató néni az egy bolondos, hisztérikus nő, az megmaradt. Igen. Az nagyon aranyos volt. Az hozzáment egy levitézlet, vagy hát szóval katonatiszthez. Egy életen át identitászavarral küszködött, mert hát ez büdös volt neki a saját eredete. Hát a katonatiszta Kelemen Gabi az volt a karpaszományos. Az azt jelentette, hogy aki leérettségizett és bevonult, annak már volt rangjelzése. Itt valamit raktak, valami csíkot a zubbonyára, az volt a karpaszományos. Na, ilyen volt a Kelemen Gabi, aztán vitte följebb. Ennek a felesége lett a kis zsidó lány, aki egy életen át nem tudta, hogy hova álljon, mert nagyon jó barátja volt a református pap, öregek összejártak. Igen. Hülye a világám, és nálunk is megfordult minden a családba. A másik, a Gyuri bácsi, tehát az uram familiájában még indián is van, édesem. A uram nővérinek a lánya Kanadában él, a férje egy olyan indián gyerek, akinek az édesapja igazi indián, az édesapjának az anyukája még pipálós öregasszony, ilyen bőrcsuhákat csinál, tudod, itt lógnak róla. És hát nagyon gyönyörű unokái vannak egyébként,
és a lány tiszta szőke, a kisfiú látszik valami kis jó alkatú, nem kicsike, csak a kis pofa berendezésén látszik valami. És volt itt az Indián egyszer a mi rokonunkkal, a feleségével, és hát én ott bájoskodtam, még akkor nagyon vendégszerető voltam. Jött, megpuszítam a Gabikát, a lányt, és mentem, hogy majd az Indiánt is megpuszilom, és így húzózkodom. Jó Isten, hát náluk nem való csókolódni, nem tudom, hogy születtek gyerekek, de tartózkodott nagyon az Indián, aztán nem forszíroztam. Na, ilyen összecsinált család vagyunk. Említette, hogy amikor visszatértek Kevibe, akkor nem szóltak rosszat a szomszédok. Nem. Nem? Nem. Olyat hangzott el, nem közvetlen a mi szomszédunk, hogy a Hitler félmunkát végzett, mikor hazajöttünk, hogyne. Ilyenek hangzottak el, de hát Istenem, hát nem lehet minden tökéletes. Igen, és nem vettük magunkra, hát nem. Nem érdekes. Nem úgy igyekeztünk, lehet, hogy szőnyeg alá söpörni a dolgokat, de hát nem lehet kivont csatabárdal nyugalomba élni. Sokszor butaságból, sokszor irítségből hadd járjon a szájuk, hát nem. Sokan a hazajöttek közül ávósok lettek, és én még azt se tudom megvetni, mert akinek az anyját, apját egy rezsim emberei elégetik, az bizony bosszúvágyó marad, és az akkor megpróbálja levezekelni az üldözőin. Na, gonosz az ember, nagyon gonosz. Állat ilyet nem csinál. Állat, ha nagyon éhes, megeszi a másikat, de elvek alapján nem harap. Mondjad, anyám. Említette, hogy fel volt írva a házra, hogy zsidók menjenek haza. Az ön házukra is fel volt? Nem ilyen szép mondat. Valami büdös zsidó, vagy takarodj, vagy valami. Ilyen, hogyne? Ilyen karvastagságnyi, nem ilyen, hanem amilyen volt karom, vastagságnyi, ilyen új piros festékkel a házfalára, hogyne. Mindenfélét. De hát ezt letörültük, vagy lemeszeltük, vagy meg nem bántottak meg. Ez Kun Madarason történt, maga a pogrom. Ide csak a festék jutott el, de rá igény volt rá, úgy látszik. Csak nem háziak, nem helyiek valósították meg, hanem a 30 kilométerre arrébb rakók. Igen. És említette, hogy volt, aki sunyított, igen. Volt, aki direkt örült, hogy megjöttünk. Mesélni erről? Hát a jó haverok azok persze, hogy örültek. Volt, aki szégyelte magát a történtekért, volt, akinél ott volt az anyukámnak a piros szoknyája, az azért sunyított, ugye, mert hát
miért adja vissza, mikor egyszer neki is jó. Szóval különféle hozzáállás volt, emberi dolgok. Hát mit örüljön neki, hogy jött még valaki, aki ezt a levegőt szívja. Miért örüljön, hogy hazajött? És említette, hogy akkor kellett volna valahol máshol kezdeni életet. Igen. Mesélj még erről? Hát például Amerika nekem egy nagy álom volt. Nem a mostani, hát rosszabb, mint itthon. Csak a fölfelé ívelő, ott elvegyült volna az ember, elfelejti a traumáit könnyebben, és nem meghatottságtól lebeg így a hangom, hanem van egy ilyen betegségem. Szóval lehet, hogy Amerikában egy árokpartján végeztem volna, vagy nem tudtam volna megélni, de kipróbáltam volna magamat. Izraelbe nem vágytam. Azt megcsinálta az unokám. De ott megérthető, mert izraeli gyerek az apja. És hát valamilyen álromantika, vagy fene tudja, miért elment. Jó. Oké. Akkor onnan folytatjuk, hogy említette, hogy a turkevei zsidó iskolába jár. Arról van ebbe a hülye laptopba egy fénykép az iskoláról, hát csak egy kis házikó, majd megkeres. Igen, oda jártam. Mert hát az illet, mit tudom én, nem voltunk mi. Parazsidó az azt jelenti, hogy nem ilyen hagyományőrző, meg nem volt különös műveltségünk ezen a téren. Különösen elköltöztek ide a Nagykunzságra anyukáik. 2 kis fiatal ember, nem volt nekünk ilyen nagy hagyományunk, de azért inkább a fajtánkhoz húztunk, és akkor ezért ott volt az utcánk végén az iskola, meg a templom, meg a paplak. Kis pici utca volt az egész, Kis Domb utca. Így kerültem a zsidó iskolába, ahol, mondtam, ez a nagy, jó hírű, inkább nem nagy hírű, Grünfeld Bertuska volt a híres, jó, a munkájáról elhíresült, meg a magatartásáról tanítónéni, és illett a turkevei érdeklődő, vagy kultúrára éhes szülőknek zsidó iskolába beíratni a gyerekeit. Tehát az orvosnak, a nagygazdának, aki úgy érdeklődött, a Bertuskához beíratta a gyerekét. Úgyhogy ez egy jó kis iskola volt, míg nem jött ez a zsidók iránti utálkozás, akkor okafogyottá, akkor már nem iratgatták be, úgyhogy egy kis létszámú iskola volt csak, amiben én belekeveredtem első osztályba, mondtam, hogy 1 elsős volt, 3 másodikos, 1 harmadikos, meg 3 negyedikes tanuló. Ezeket egy osztályterembe nagyon lelkesen, okosan tanította Bertuska, egyikünk olvasott, másikunkért. Ebbe az iskolába jártam első, második osztályt, míg nem harmadik osztályba bejöttek a németek. Nem tudom, miért jöttek be, hogy megerősítsék tényleg nem tudom, mit akartak a magyaroktól.
németek, úgy szövetségesek, de akkor miért szállták meg az országot a német katonák? Na, bejöttek március 19-én, akkor bezárták 2 kulccsal az iskolát, mentünk szanaszéjjel, és vége volt a tudományos karrieremnek, és akkor egy pár hétig nem tudom, mit csináltunk otthon. Lébikéztünk biztos, mert elvittek a gettóba bennünket. A gettó ott volt kialakítva Turkevén, a legszélső 2 kis utcának, deszkapalánkkal körbevették, és oda összegyűjtötték a falu jobbmódú bizony zsidóságát, és ezeket a kisházba lakókat beköltöztették a mi otthonainkba. Ez az isteni igazságszolgáltatás volt, meg hát, hogy megmeneküljenek ettől a fajtától. Itt dekkoltunk pár hétig, nem tudom pontosan, amikor is jött a nagy parancs, 2 napi élelemmel, meg némi rongyal, váltásruhákkal a hátunkon el kellett indulnunk. Fölszámolták ezt a gettót, és szolnoki cukorgyárba vitték el az embereket, vittek el bennünket. A főutcán végig, hosszú tömött sorokba, körülbelül 300 ember, kisgyerek, nagymama, kisbaba, hátunkon a cuccal, 1 szál lovas csendőr mellett bandukoltunk ki a vasútállomásra, ahol jól kiszellőztetett marhavagonokba elhelyezkedhettünk. Zárt vagon volt teteje, és voltak benne padok. És oda beültettek, vagy behajszoltak bennünket, és ott ez egy olyan nappal volt még világos, talán úgy déltájba értünk ki, és ott vesztegelt a vonat, ez egy Turkeve, melyik őtök volt, szóval az egy mellék, milyen zsák vasútállomás, ott dekkolt a vonat éjszakáig, és éjszaka elindítottak bennünket Szolnokra. Ott a szolnoki cukorgyár udvarán találkoztunk, környék odahurcolt lakóival. Volt, aki a cukorgyár épületébe helyezték, volt, akit a cukorgyárba helyeztek el, volt, akit már csak az udvarán. A kisújszállási nyomorék gyerekek otthonából odahurcolt gyerekek, itt a Sáros udvaron voltak többek között, meg mi, meg még sokan mások. Minden napra az Isten adta a jó záporesőt, minden Isten adta nap volt eső, jó meleg eső, mert nyár volt, de szarrázott mindenünk az a kis holmi, ami volt, az 2 napi élelem megrohadt ott a esőbe. Körülbelül 5-6 napig voltunk ebbe a létesítménybe, mikor is megállt a cukorgyár előtti iparvágányon egy szerelvény, több ilyen, szintén marhavagon lehetett, ilyen zárt vagonokkal, ahova betuszkoltak bennünket, nagy, hogy mondjam, ilyen hisztérikus jelenetek, ide menjünk már, siessünk már, kinek ki jött fel. Szóval vagonokba elhelyeztek, és ez egy külön munka, ez lehet, hogy városi legenda csak, szóval a munkaképesebb, frissebb vagy jobb tartású embereket egy csoportba, a sok öreget, kisgyereket, rodgyant embert, szegény honpolgárt
a rosszabbik vagy másik vagomba tettek, és azok mentek bizony Auschwitzba. Ez a jobb minőségi társaság, ez ment Ausztriába. Hogy mikor választották szét, nem tudom. Tény az, hogy meghalt. Most már mesélhetek, akármit akarok. Itt lakott a szomszédba a Polacsek Rózsi, a karon ülő gyermekével, és az a másik vagomba került volna, de nagy családja volt Kunhegyesről, akik a jó vagomba kerültek, és akkor az Ibi leszállt a jó vagomból, a rokon, a testvére, és addig kérlelte az őrt, hogy a kisbabával a Rózsi is jöhetett velünk, a karon ülő gyermekével, meg a soha nem felejtem el, a kis ágyneműünket is hoztuk. A Rózsinak ilyen frészszínű, tudod, mire gondolok, most már ilyen nem csinál, olyan dunhahuzatba össze voltak és holmiuk. Csomagolva, és az egyik karján a Zsuzsi, a karon ülő Zsuzsi gyereke, másik karján ez a frészszínű dunna, ezt húzta maga után, és átjött, sikerült áthozni a nővérinek ide a jó vagomba. Úgyhogy én megmaradt a Zsuzsi, itt nőtt fel, csak a Zsuzsi most halt meg nem régen. Leukémiában, mit mondjak neked, szóval ilyen dolgok voltak. Jó. Ezt tegnap már végigbeszéltük innen, úgyhogy szerintem akkor menjünk tovább a történettel. Mondjad, anyukám. Csak azért kérdeztem vissza az iskolára, Turkeveire, hogyha ott van még valami. Itt majd megpróbáljuk előhozni. Jó, oké. Jó, akkor menjünk onnan tovább, hogy miután a felszabadulás után ugye visszatértek bicikliztünk, Turkevére, és akkor ott utána már azt mondja, hogy rendes általános iskolában. Igen, volt. Igen. Hogy nagyon aranyos kis iskola volt. Mesélne még erről a iskoláról? Ez a református, nagy református közösség van, meg van egy pár katolikus is, az kevesebb. A református közösség tartott fönn egy megint csak általános iskolát, de így apostrofálták, hogy ez a református iskola. És hát nyitva volt a kapuja, és anyuka elvitt oda beíratot. Nagyon édes, mai napig él a tanítónéni, mert akkor végzett a tanítónéni, a Debreceni Sárika, aki fülön fogott, és ezen szavakkal vitt be az osztályba, ami már akkor rendezett volt. Háború után azért azok is meggyötört gyerekek voltak, mert egyiknek az apja, a másiknak a kint maradt, szóval ilyen félárva elszegényedett kis kölykök, megijedt kölykök közé. Fülön fogott a Sárika néni, és mondta, hogy lányok, hoztam egy új kislányt, nagyon szeressétek. És szerettek, szóval jól beleilleszkedtem. De akkor már inkább május volt, igen, mert május 1-i nagy szétszót még Pesten láttam. Szóval májusban jártunk, és vége lett a 4. osztálynak, mert akkor már eddig tartott. Aztán jött az 5. osztály, az már akkor őslakos voltam, már rendezett elmével a kis többi gyerek közé befegyültem hogy mondják, ezt bebetonoztam magam, vagy betagozódtam. Igen. Nekem jó barátaim voltak, nem volt
Én mondhatnék nagy drámákat, de nem volt bajom már felszabadulás után. Én igyekeztem, és nem is kellett nagyon igyekezni, elvegyülni a társaságba. Sok jó barátom volt, és nem bántott senki, úgyhogy jól éreztem magam. Itt jártam Turkevén, ott voltam 8-ig, igen, kis megszakítással, mert hazajött innen-onnan a Auschwitzból megmaradt családtagok. Jánosalmán volt a főhadiszállás, és mondták, hogy ne árválkodjunk mi itt anyukával ketten a Nagykurságba, jöjjünk el hozzájuk. Úgyhogy átköltöztünk, 1 évig is ott voltunk Jánosalmán. Amikor Zárdába jártam, azért vagyok ilyen jómodorú, mert ott meg csak az apácák tartották fönn az iskolát. Igen, az úgy kezdődött minden nap órakezdés előtt imádkozással, akkor keresztet vetettünk, és imádkoztunk, és nagyon szerettem a hittanórákat, mert akkor a jómodorú apácák azt mondták, hogy más vallásúak kimehetnek. Akkor egész óra alatt sétáltunk a Müller Zsuzsi barátnőmmel, és visszajöttünk. De jó tanuló voltam, sok kis hülye parasztlány között, és én voltam a matek, hogy hívták, Mária Inugioláta volt a tanítónéni, és ott matek tanárnak én voltam a kedvence, más vallású lévén ennek ellenére. Na szóval kis megszakítással, tehát Jánosalmán éltünk, de végül is visszajöttünk Kevibe, az Anti megjött a fogságból, anyukám férjhez ment hozzá, és én elköltöztem, elvándoroltam. Olyan féltékeny voltam az anyura. Bizony, elmentem egy másik nagynénémhez. Mondtam, hogy ez egy nonsens, hát hogy lehet az anyuka ilyen tenni. És akkor Pöske néném azt mondta, jó van lányom, megalszol, szórampra kialszod magad, hazamégy. Úgyhogy visszamentem, bizony visszaballagtam. Na ennyit intermezzo, és akkor az Antival, anyukával hazaköltöztünk Kevibe újra, úgyhogy végül is ott jártam iskolába 8-ig, akkor megalakult a turkevei nagyhírű Ványai Ambris gimnázium, és akkor ott kezdtem a gimnáziumot, és másodéves voltam, amikor anyukám azt mondta, hogy kell a gyereknek, mert ővel beszélt, tovább tanulni, följöttünk Pestre. Eladtuk a gyönyörű otthonunkat, és följöttünk egy kis mert ekkora lakást lehetett, akkor Pestre nem, hogy ne költözködjenek föl. Vidékről annyian korlátozva volt, hogy mit lehet venni. Úgyhogy följöttünk Pestre. Azóta itt Senyvedek, második gimnázista koromtól, itt az Rényi gimnáziumba érettségiztem, és mentem tovább az orvosira, ahol 6 évet hát nem a lábunkat lógattuk, tanultam. Nagyon szép időszak, nagyon szép, bár ajánlom, aki szereti az ilyesmit. És akkor kezdődött a nagybetűs élet, közben a Gyurkával, az urammal, tanulópárok voltunk, igen, együtt. Az asztal egyik végén a Gyurka, ült a másik végén én nagy szerelem volt, én a Gyurkát lestem, Gyurka nagyon tudott tanulni,
őt a szerelem ellenére ő mindig nagyon, nagyon jó tanuló volt a Gyurka, soha nem volt így rosszabb jegye. Egy földrajzból volt 4-es, a többit minden 5-ös lett. Na, ennyit. Intermezzo, összeházasodtunk, elmentünk dolgozni. Én Dunaújvárosba kezdtem, azt meséltem, aztán terhes lettem a gyerekkel, Peti gyerekkel, és akkor följöttem, mert a Gyurka, meg a lakás, meg a szülők itt voltak fönn. Följöttem, itt kaptam állást nagy nehezen, mert ragaszkodtam szakmához. Egyet kihagytam tegnap a Heinemedin utókezelőbe. Sose tud meg, hogy mi volt az. Tehát volt egy ilyen poliomielitis, hallottatok róla? Gyerekbénulás járvány az utolsó 59-ben. Azt eradukáltuk. És megmaradtak a gyerekek, meggyógyultak az akut betegségből, de rettenetes bénulásokkal. Úgyhogy ilyenek között dolgoztam 1 évig, aztán elcseréltem az állásomat Csepeli gyerekosztályra. Ott 4 évig ott voltam, utána bejöttem a Péterfibe, onnan ott 100 évig ott tartózkodtam, és leszakvizsgáztam még egyből. Csecsemő, hogy mondják ezt? Neonatológiából, mert az arab szakma az csecsemő, gyerekgyógyászat, neonatológia az az újszülött gyógyászattal, az egy külön mesterség. De nagyon szerettem, és akkor ilyen végzett, komoly káderként mentem előre a szamárlétrán, mert az úgy van, hogy segédorvos, alorvos, adjunktus, és ez volt a Pózna teteje, akkor nyílt a Délpesti Kórház, azt megpályáztam az egyik gyerekgyógyászati osztályos orvos, és oda fölorvosnak kikerültem, és ott dolgoztam, vagy nem tudom, az is jó 10 év volt, 80-tól nem tudom, mikor estem ki a munkából, 90-valahányban, és onnan ott lefordultam a Gyalupadról, és megbetegedtem, szívinfarktus, szívműtét, mifene, úgyhogy elmentem nyugdíjba. Na ez volt a szakmai életem. Azóta születtek ezek a gyerekek, úgyhogy nem estem ki a gyerekimádatomból, mert ezeket húztam, vontam, játszottam, szülők dolgoztak, sokat voltunk a gyerekekkel együtt. Ennyi voltam, még éltem. Aztán jöttek a betegséges évek. Akkor jó. Tetszett említeni, hogy ez a tanító néni bevitte önt az osztályterembe, és akkor azt mondta, hogy lányok, hoztam egy új kislányt, szeressétek, és szerettek. Igen. Mesélne még erről? Hát anyám nagyon aranyos kis hülye közösség. Igen, semmi. Tanultunk, szünetben nagyokat játszottunk, és csak annyit, hogy ezekkel a lányokkal, egyikkel, másikkal tartottam mai napig a kapcsolatot. Nagyon sokan tanultak tovább, olyan azok a kis suttyók. Volt valaki, vagy aki tanul kevibe, vagy pedagógus, vagy egészségügyi pályára ment,
Na, itt volt egy pár védőnő, barátnőm, meg iskola igazgató, meg ilyenek. Itt összejártunk a kevi lányokkal, még fölnőtt korunkba is, úgyhogy aranyosak. Olyan osztály voltunk, volt egy csodálatos tanárnőnk, ez már nem inkább a 5., 6., 7. osztályban, már nagyobbak voltunk. Volt egy nagyon jó tanítónéni, tanárnő, magyar, német, ének, karének osztályfőnök. Ezekkel foglalkozott, úgyhogy reggeltől estig a Boriska néni égisze alatt voltunk, és olyan nagyon jó kis művelt társaság lett. Hát ne haragudj, kis hülye parasztkölykökkel. A németül milyen óda Beethoven, Freude schöne, mai napig ilyenekre emlékszem, tanultunk, na és ezekkel jártunk össze, hát meghaltak, vagy most potyognak ezek a lányok már el. Úgyhogy ez lett abból, hogy fülön fogott, és szeressétek, szerettük egymást. Egyszerű, tiszta emberek, rendes, értelmes emberek voltak. Csak az egyikünk a legcsinosabb, aki utána fiúk csak csogrott a nyáluk. Culi, hát az egy sztár volt. Alzheimer kóros lett. Most olyan motorikusan rendben van, úgy jön, megy, mint régen, és hülye. Hát úgy egyszerűen borzasztó. Na, ennyit a kislányokról. Említette Judit néni, hogy a május 1-i cécót még Pesten látta. Igen. Mesél még erről? Hát semmit, csak hogy egyik anyukámnak a egyetlen fiútestvére, a Józsi bácsi. Azt hiszem, hamarabb leszerelt, mert öregebb volt már. Az apukáik korosztályát még, tehát akik 903-ban születhetett az apukai, 903-ban, azokat még elvitték. A Jóska nem tudom, itthon volt, hogy aztán előtte volt-e munkaszolgálatos, nem tudom. Tehát Jóskáéknál mentünk föl látogatóba, úgy, mint a Böske nénihez, és ott a Hernád utcában lehetett látni. Onnan kinéztünk az ablakon, és láttam a nagy fölvonulást. Mit a Tököli út, mi van ott, azt hiszem. Igen, az volt a első szabad május 1. Azt itt láttam még Pesten, és aztán bicikliztünk haza Kevibe. Kettecskén a anyukával, Sárikával, a jó bajtársammal, akivel hát ugye végigcsináltuk a háborús éveket. Édes szép, azt meséltem, hogy a nagy kontyát levágták. Mire hazaértünk, mert azt hiszem 1 évig voltunk itt. Hát májusban jöttünk haza, júniusban indultunk ki. Addig kinőtt az anyuka haja, és mi a konzervgyárban nagyon tudtunk mosakodni. Én nem elíró lágerbe voltam. Enni adtak meg, aludni lehetett, meg mosakodni kellett, mert ezek hát a élelmiszerrel dolgoztak, úgyhogy volt lehetőség, és kihasználtuk, és a gyönyörű nagy haja megvolt az anyukának. Tiszták voltunk, mosakodtunk, éhesek voltak a föld. És megérkeztünk a Böskéjékhez, ahol nem nagyon örültek, nézték, hogy ott, és az anyukámnak a gyönyörű nagy hajába tetűt találtunk, amit egész 1 évig esküszöm, hogy nem volt. Hát a utazgatás közben, ahol én a budiba voltam szíves
hazaérkezni. Ott összeszedte. Na, és akkor hát falusi körülmények között, hát azt bekenték petróleummal, hogy ne legyen, hogy megdögöljön a tető, és bekötötték, és lefeküdtünk lefürödve, bekenve. És másnap fölkelt az anyuka, ekkorák voltak a fülei, mert a petróleum fölmarta. Na, ennyi volt a tábori emlékekből. Említette, hogy jött az 5. osztály, és akkor ott betagozódtam, bebetonozódtam. Igen, igen. Az egy rossz szó, a betonozás. Betagozódtam, sem. Hogy jól beépültem, nem lógtam ki. Jól föltaláltam magam, és rendes volt a közeg, akikkel találkoztam. És ennyi. És akkor említette, hogy anyuka férjhez ment. Igen, az Antihoz. Még erről? Hát ugye, az, hogy itt 43. januártól nem volt apuka. Anyuka nagy kék szemeivel, kék szemei voltak, szép szem. Ridogált, meg hát hiányzott az apuka. És az Anti pedig ugyancsak kint volt azon a vidéken a sókacsontjával, meg a fiatal, egészséges szervezetével, meg hogy ő szakács volt, hát nem halt meg, hanem kereste az apukát ugye a hómezőkön. Nem lelte, hanem egyszer csak fogságba esett. És ott volt évekig. De ott is föltalálta magát, ő volt a sofőr, meg szakács is volt, mindenféle, megélt, és hazajött 47-be. Akkor csinálták a forintot, akkor tudom, 47-be, és akkor csontbőr volt, maláriás, rettenetesen nézett ki. A maláriát úgy tanultam, én nagyon értettem, amikor tanulmányoztuk, mert az Antiról leolvastam, így verte a láz, elemelkedett az ágytól, olyan lázas volt, de meggyógyult. És kipofásították föltángálták. Az Anti nagyon szépen így gyarapodott pár hétig. Na, ez nem menjen az Anti lett a Jánoshalmi taxivállalat, mert valamit kellett csinálni. Eladták a nagypapának, aki Auschwitzban végezte, a kis házikóját, abból vettek egy öreg autót, Chrysler, az valami nagyon gyönyörű autó volt, nagy fogyasztással, és akkor az Anti fogta, és ott a nagy paraszt, hogy mondjam, jómódú paraszt falu az a Jánoshalma, és megalapította a taxivállalatot. Addig a gazdák ott a lovaskocsin hordták a holmit, meg azon utaztak, így a Antivarra rákaptak. Nagyon taxi lett a városba. És kérlek szépen, vagy 6 hétig, vagy 8 hétig nagyon jó ment a taxivállalat, és bejött egy olyan rendelet, hogy nem lehetett benzint kapni, csak mit tudom én, X mennyiséget. És az a Chrysler kocsi gyönyörű volt, sötétkék, és milyen bélése volt, szóval nagyon. És ez rengeteget fogyasztott, úgyhogy bekrepált a vállalat, és akkor már akkor házasok voltak, és haza mentünk Kevibe, a házunkba, eladták a Chryslert, akkor nem lehetett
pénz nem volt. Forgalomba 2 óriási hordó borér cserélték valami parasztemberre. Egy piros bor, meg egy fehér bor volt, és a 2 nagy hordóval, meg a kis vackainkkal, meg az Antival, hazaköltöztünk Kevibe. És kérlek szépen az Antihoz jöttek nagyon boldogan a fogoly haverok, nagyon, hát évekig, nagyon jó barátságban. És akkor az Anti nagyon jó házigazda volt, csapra verte ezt az óriás hordót, de nem csak a fehért, hanem a piros bort is. Vitte nagy demizsonnal be a haveroknak, az verandán volt nagy terítés, és megsavanyodott a megbontott bor, óriási mennyiségű, úgyhogy a kisházból lett a Chryslerből a borból ki kellett engedni az udvaron. Az anyuka még mentett belőle ecetnek. Még évek múlva is a piros borból készült borecettel savanyította, hófehér paprikába bele lehet tenni ilyen reszelt káposztát, és azt eltenni téli. Szép rózsaszín lett ez a hófehér káposzta, évek múlva is még avval dolgozott bizony. Ez lett a üzletelésünkből. Na aztán csinált más az Anti, de ennyi lett a örökségből, ez maradt neki. Na, ez bocsánat, sokat beszélek, de nyílnak ki ezek a 100 éves hordók a fejembe. Na, beszéljünk a nőkről. Inkább mondjad, mit kell mondjak. Jó. És csak annyi, hogy mondjuk el, hogy az Anti az apukának a testvére. Igen, igen. Igen, és akkor van egy ilyen szokásmód, hogy ha meghal a nagy testvér, kötelessége, de nem csak kötelesség, aranyos, jó kapcsolatban voltak az anyukáik, de ilyen messzaliansznak éreztem, hát Antihoz az én gyönyörű anyám, ugye. Akkor vágtattam el a bánatomban böskelériékhez. Na kérem szépen, ez történt, hazaköltöztünk Kevibe, az Anti komoly egzisztencia lett, csináltak egy üzletet, a Kriszt Miskával egy ilyen ott turkevei emberrel, aztán egyszer csak anyuka úgy gondolta, hogy szóval nem volt az olyan nagyon jó. Odalent anyuka úgy gondolta, hogy a gyereknek tanulni kell, majd gyerünk-e, úgyhogy akkor fölköltöztünk Pestre. Akkor másodikos voltam, igen. És említette ezt a Ványai Ambrus gimnáziumot. Ványai Ambrus. Igen. Mesél erről, hogy ez... Hát az egy nagyon aranyos szakasza az életemnek. Akkor alakult egy kis mezővárosba, ahol addig a polgári iskolának nevezett intézmény volt a legnagyobb iskola. A tanulni vágyó gyerekek mezőtúrra átjártak. Itt tanultak, voltak tanáraik, voltak tanultak, és vizsgázni mezőtúrra kellett menni. Ez volt a gimnázium. És most megalakult a turkevei Ványai Ambrus gimnázium. Nagyon vicces volt, mert úgy hordtuk össze a berendezést. Padokat, azt a kiszuperált úri kaszinóból kaptunk ilyen rossz kecskelábú asztalokat, el lehetett mögötte ülni, vagy 6 gyereknek, de a székeket már otthonról kellett hozni. A Csontos Sanyi, aki később műegyetemi tanár lett Miskolcon, a Csontos Sanyi nem volt hajlandó otthonról széket behozni. Nem, ő nem.
hanem a két szomszédos gyerek székén köröztül vetett egy söprűnyelet, és a csontos Sanyi egy egész évig a söprűnyélen dolgozott, vagy ült. De ő volt a legjobb matematikus. Imádták a gyerekek, mert matematika dolgozatnál ilyen röpködtek a puskák, ilyen papírra fölírta Sanyi a megoldást, és akkor küldte ennek, annak. Nekem nem kellett soha Sanyinak a puskája. Igen. Mondom, ez egy jó kis iskola lett, csupa tanulni vágyó, nem enervált kölyök, és tanárokat szedtek össze, úgyhogy jó kis közösség volt. Hozták, egy nagyon csinos történelem tanár volt, és Pestről jött le, és 3-ason volt történelemben, soha rossz jegye. De mai napig nem tudom azt a részt a történelem, ha rosszat álmodok, akkor a nagy francia forradalomból kell vizsgázzak, de akkor az ókori görög, mit tudom én, miket tanultuk, sose tudtam ki a Úristen, ki a hadvezér, mit csináltak, úgyhogy nekem az nem ment, 3-ason volt. Ezt nem bírom megbocsátani a Szabó tanár úrnak. Igen. Na, aztán följöttünk Pestre, de az iskola maga jó volt. Volt ilyen önszerveződés, bábszakkörünk, énekkarunk, táncszakkörünk, szóval jól betagozódtunk, hogy finom legyen. Azokkal tartottam a kapcsolatot, mert voltak ilyen érettségi találkozók, akkor mindig lementem, nagy öröm volt, hogy találkoztunk. Ezek közül vannak ezek a kevilányok, mert ők lent jártak még, csak följöttek főiskolára ide-oda. Na. És akkor említette, hogy utána Pesten az Zrínyi gimnáziumba járt. Erről mesélne? Igen. Hát azért, mert területileg itt volt a 8 kerület, de egy kis iskola volt. Érdekes, hogy a lent forszíroztunk sok mindent, előbbre tartottunk a irodalomból például, meg hát kívülről tanult versekből, meg bizonyos dolgokból előbbre tartottunk, mint itt a kis Füllet, pesti, 8 kerületi, Zrínyi, nagyhírű Zrínyi Ilona Leán gimnáziumban, ahol is ezek a 16 éves kislányok, csupa lányosztály, én vegyes osztályba jártam oda le. Együtt rosszalkodtunk, együtt nagyon jó légkör volt. Ezek meg ilyen kis-nagy lányok, nem tudom, te hol nőttél föl Pesten? Akkor lehet, hogy nem jól esik, szóval ezek lakkozták a körmüket. Ezek nejlonharisnyát hordtak. Akkor volt divatban olyan nejlonharisnya, hogy itt egy fekete csík, hát az nagyon kiemelte a láb formáját. És hát mindenki szerelmes volt, olyan énekelések mentek, olyan édesmus dalokat, hát én megőrültem közöttük. Én csak ültem a hátsó padban, nézgelődtem. Fejemen soha otthon kendőt nem viseltem. Télen jöttünk föl, kendőbe a hátsó padban néztem, tanulmányoztam a bandát. Nagyon rendesek voltak ezek a katona imádó lányok, akik mindig énekeltek. Jöttek oda hozzám barátkozni, nem érdekel. Na szóval, ez volt a második osztály, harmadikba föltaláltam már magam. A jó tanulók között voltam a Keller Panni, a Szigner Jutka, szóval jó komáim. Ki néztem, azokkal már jó volt az élet.
akkor voltak ilyen rohammunkák. Ti már azt nem csináltatok. Mi építettük Stalinvárost, kérlek alássad, ilyen diákmunkára, táborba, 2 hetes önkéntes munkára lementünk. Isteni volt, jó volt. Szerettük csinálni. Kabaráztunk ott. Csináltuk, kérlek szépen, a Dunából, nem, a vasműből a Dunába eresztettek le valami árokba, valami piszkos vizet, vagy gőzt, nem tudom mit. Ezt betonozták, és nekünk az volt a feladatunk, hogy a betonvájú 2 partján füvet telepítettünk meg, ezt rendeztük a partot. Napon voltunk, röhigcséltünk, nagyon tetszett a dolog, jól éreztük magunkat. Ez volt a Zrínyi Ilona, meg hát tanultuk a leckénket, nem volt. Közben nagy politikai történetek voltak, akkor halt meg a Sztálin elvtárs. Húha, iskolában nagy ünnepség volt, akkor már csak ilyen díszőrséget álltak a gyerekek, meg nagy kis elfoglaltság. Ó, érdekes volt az már. Fölnőttek, játszottak ott. Én nem voltam soha sajnos. Elveim voltak, de nagypofájú nem voltam meg. Hogy mondjam neked, volt, aki ilyen helyezkedős nem voltam, pedig nagy izgalom volt az, hogy beiskoláznak-e bennünket egyetemre, és akkor voltak ilyen nagy kis élet, hogy minél nagyobbat kiabáltál, annál jobban jegyeztek. Malek Gizi, az volt a nem párti dísztitkár, nem tudom, Demokratikus Ifjúsági Szövet, az együtt a tanárokkal, mert hivatalos volt a tanároknál a megítélésben, szóval ilyen bizottságok voltak a fölvételi javaslatra, hogy kit a műegyetemre, kit az orvosira javasolják, nem a tanárok. Szavaztak, és a Malek Gizi, a dísztitkár, ennek a csoportnak volt tagja. Beengedték a fiatalságnak a vezetőit. És ez a Malek Gizi rugatott ki gyereket az iskolából, mert szóval nem volt egy jó indulatú, mert ő elvesztette a határidő naplóját, amiben ezek a mószerolások be voltak írva, hogy kit mire, meg az ő kis feladatai. És egy másik kislány megtalálta a naplót, és beleolvasott. És ebből olyan cirkuszt csinálta Gizi, hogy kirúgatta az iskolából azt a kislányt, aki az ő naplóját megfogta. Olyan rossz kislány volt a Gizi. Kérlek szépen, meg olyan jelleme volt, osztálytársunk volt, hogy a házi feladatot be kellett, felszólította a tanárnő bennünket, hogy olvasd, Malek, állj föl. Nem így mondtam, hogy Malek, olvasd be, hogy mit írtál. A Malek Gizi elővette a magyar füzetét, és olvasta, és lapozott, és ott is olvasta, és megremegett a hangja, vagy nem tudom mi. Szóval elkérte a tanárnő, nem volt meg a dolgozata. Szóval hazudós volt a főkisztitkárunk, úgyhogy én nem voltam ebbe, szóval nem imponáltak, és nem
nem kellettek. Egyébként nagy pofájú, meg elkötelezett, szóval nekem is voltak elveim, de nem a szervezeten belül szövegeltem én, hanem ha kellett, hanem minden. Na. Hát ez a lázas ifjúság volt, igen, szép volt tulajdonképpen, de a Zrínyi az olyan vegyes érzelmeket, mondom, ez a csupa lányosztálya, kalapokat hordtak, Istenem, ilyen sötét kispolgári kis társaság volt, főpostás, meg ilyen egzisztenciákból jöttek. Én meg az örök lázadó kis árvalány voltam. Említette, hogy akkor halt meg a Sztálin elvtárs, és hogy akkor mesélj még erről? Hogy sírdogáltunk, de énekeltünk, hogy fájó szívem, majd meghasad, hogy ne énekelt. Dalárdába. Nem talán, ez volt a Sztálin elvtársnak a nótája. Nem találtam, mit tudom, hantodott, hová lettél szép Szulikó, nem tudom ki az valami, leány a Szulikó. Igen, és ilyen végig a folyosón álltak a gyerekek, és szóval ez egy megtiszteltetés volt, ha valaki sirathatta a Sztálin elvtársat. Nem volt különös, akkor már negyedikesek voltunk, azt hiszem, szóval nem volt megrázó úgy a házon belül, mert nem történt különös, nem volt szabadabb légkör, vagy kevéssé szabad. Elsirattuk a Sztálinnál, meg voltunk ijedve, hogy ilyen jó ember meghalt, és most mi következik ezután, hát következett egy másik ember. Igen. Aki börtönben volt, a Sztálin elvtárs követői vagy hívei által üldözött volt, annak jó volt, mert az kiszabadult. Ilyen nagy pörök voltak, és sokan szabadultak akkor ebből a bandából. Azoknak nagy szó volt. Mi elsirattuk, aztán ment tovább az életük. Igen. Csak tudom, az nagy cirkusz volt. Nem, mi a leckénkkel foglalkoztunk, amikor ráértünk, mert jártunk már akkor táncolni, meg szombat este, vagy péntek este, vagy voltak ilyen összejövetelek. Már akkor nagy lányok voltunk, és éltük a magunk kis életet. És akkor utána említette, hogy elkezdődött a Semmelweis. Igen, az egy gyönyörű. Mesél el? Igen, igen. Hát épp lent voltunk rohammunkán, de ez nem jóság volt. Ez egy társadalmi tett volt, jó volt. Lent voltunk épp Stalinvárost építeni, amikor anyukám küldte utánam a kis illatos levélkét, hogy megkaptam a fölvétel, nyertem. És ugyanabban a helységben volt a Kertész Mária is, aki nem kapott még értesítést, hogy fölvették, és a Kertész Mária rosszul lett az bánattól, mert ő is az orvosira jelentkezett. Akkor nagyon nehéz volt bejutni az orvosira, nem tudom mostanában mi újság. És az volt egy rossz érzés, de aztán a Máriát is fölvették, ne féljél. Jó ismerettség, azóta is egy évfolyamra jártunk
Szóval elkezdődött a tanév, nagyon érdekes volt. Más, nem kisiskolások voltunk, valahogy már fölnőtt palánták, és nagyon sok, nagyon szép volt az első perctől a tanulnivalónk. Nyílt az agyunk, azt csináltuk, amit akartunk, azt tanultunk, szabadabb volt. Na, nekem nagyon jó emlékeim, sokat kellett tanulni, sokat izgultam, de nagyon boldog voltam, egy, hogy járhattam, kettő, hogy ment a dolog, és közben ért az ember agya, nagyon, akkor a legokosabb az ember, úgy érettségi táján komolyan a legbefogadóbb, akkor mindent, meg jó helyre kell érdeklődni, és akkor jót tud tanulni az ember. Na, ez ment az kezdetbe, a továbbiakban, hogy léptünk előre, egyre izgalmasabb, egyre jobban beleláttál a szakmába. Gyakorlati dolgok azok a felső, mit tudom én, 4., 5-től vannak, hogy nyúlhattál beteghez, meg ott csak ácsingóztunk, nézgelődtünk, de szép volt. Most nem bájolgok, tényleg nagyon, nagyon szerettem. És akkor 5. évben meghűlt a banda, mert hogy már az elhelyezkedés, pályaválasztás, akkor már vérre ment a játék, akkor már rivalizálgattunk. És 6. éven pedig akkor már kilettünk gyakorlatra, kilettünk téve, akkor szétment a banda. Hát úgy hát eltávolodtunk jobban egymástól. Volt, aki vidéki kórházba került. Na és akkor az elhelyezkedésnél az egy mocskos dolog volt, mert volt a Kristófné elvtársnő, az volt a fő káderes, egy nagyfenekű néni, hölgy, aki uralkodhatott fölöttünk, beleszólt az életünkbe, ki voltak írva a pályázatok, és esküszöm, hogy nagy évfolyam voltunk, még csak véletlenül se oda azt ajánlották meg, ahova menni akarták. Egy csomó vidéki kisgyerek járt, végigéhezték a 5-6 évet, és végeztek. Otthon, a kis falujukba, apuka, anyuka berendezte már a rendelőt, hogy majd jön haza a gyerek, és hogy majd ismerte a Fáni nénit, meg a Piroska nénit, hogy milyen jó kis orvos lesz a faluba. Ezt a gyereket nem egyet, nem kettőt berakták tudományos intézetbe, hogy a macska farkában mennyi oxigén található, azt kellett neki kivizsgálnia éhbérért. Ha lement volna haza, lakása lett volna, rendelője, megélhetése, azt nem. Nem egy, nem kettő, így járt, hogy másképp osztották el. Hát én nem voltam se ilyen, se olyan, én szakmát akartam. Inkább Pesten nem volt szakma, kiírás, illetve volt, de hát azt a csókosok kapták. Akkor én megpályáztam Székesfehérvárt, Dunaújvárost, meg itt Pesten valami nem gyerekgyógyászat állást. Na, akkor behívtak Székesfehérvárra, mit tudom én, szeptember 12-ére. Lementem a kis cokmókommal, egyenesen a, mit tudom, kádereshez, vagy valahova, aki
intézte. Hát sajnos elvtársnők ezt már elfoglalták, ezt a helyet. Ott álltam a cokmókomban, hogy már be volt osztva, de ők megajánlták a Dunaújvárosi gyerekosztályt, hát akkor nem volt más, fogtam a cuccomat, lementem. Anyukám nagyon édes hely volt, akkor ott még nem volt kórház, hanem ilyen magánházakban, szóval nagyon aranyos kis építmények voltak, ilyen több társasház, úgy hívják. Na, olyanban volt a kórház elhelyezve, amilyen kint a falu egyik végén. A gyerekosztály alatta volt egy bölcsöde, szóval egy egész házat elfoglaltunk, de távol a központtól. A központban volt egy nagy labor, meg rendelőintézet, és onnan jöttek ki a laborosok, innen visszamentünk, de nagyon szép, tiszta kis osztály volt. Láttam az első beteget, rám volt bízva az első élő ember, és nagyon-nagyon jól éreztem magam. Kevesen voltunk, kicsi hely volt, egy főnök volt, egy ilyen pici ember, vadász volt, az volt. Beöltözött mindig nagy vadászruhába, bejött szombaton, még benézett, mielőtt elindult vizitelni, de te vigyázzál a gyerekekre, akkor kis tűzik alapjával, nagy csizmával, puskájával bejött, nem vizitelt, hanem szétnézett, és akkor ment vadászni, te meg ott maradtál éjjel-nappal, de jó volt nagyon. Volt a főnök, volt egy adjunktusnő, az táncos nőnek készült végül is, de egy nagyon bájos, jó pofa. Meg volt a segédorvos, az volt, nem is segédorvos, központi gyakornok. Nem, aztán kaptam csak a segédorvosi státuszt, és volt a externista, hogy ne kelljen minden nap ügyelned, csak más naponként a körzeti, a Gózon Margitka járt be ügyeletre, ennyi volt a stáb, és volt ránk bízva csecsemő gyerek, és én okosabb, műveltebb voltam, mint az ottani főnök. Az egy nagyon aranyos, az a csizmás. De hát pécsi iskolába tanult, pécsi egyetemen, és egész, mi többet tanultunk itt Pesten. És akkor tudom, hogy nem imponált nagyon dolgos volt, mert itta a sok kávét és rendezkedett, de lehetett mellette dolgozni, csak tudom, hogy más elveket vallott, például antibiotikus terápiában, mint mi. Hát mi tanultuk, hogy célzottan, és kinek mit illik, és nem agyon gyógyszerelni a gyereket. Itt, hogyha egy csecsemő, ő biztosra ment, ő féltette az osztályát, a jó hírét, meg a betegeket. Ha 2 trüsszentett a kisbaba, akkor penicillint kapott érte, ha 3 trüsszentett, akkor már penicillin, streptomicin keveréket, és hogyha 4 trüsszentett, akkor penicillin, streptomicin, klorocid, kurát írt elő a tanár úr. Én rögtem, mert ezt nem így kellett volna. Igen. De egyébként nagyon korrekt volt, csak hát ilyen légkör volt, de szépen igyekeztem, amit tudtam csinálni, meg hát alkalmazkodni. És aztán terhes maradtam a Petikével, a doktor úrral, és
és megmondtam, hogy sajnos nekem itt van a dolgom, minden ágyunk, lakásunk, uram, és fölmondtam, hát azt nem illik fölmondani, hanem megszültem, jaj, az még ez nem publikus, de megjött az új orvos kisasszony már, akkor ott volt a Vitéz Ági is alkalmazásban. A Vitéz Áginak születés, férjhez akart menni. Esküvő napja ki volt töltve, ki volt tűzve, én pedig közben lebabáztam. Ott feküdtem a szülészeten, ami egy emelettel a gyerekosztály fölött volt. Az Áginak meg ott volt kiírva, hogy 1:30 az esküvője van. Mit csináljon? Nem volt ügyeletes az Ági. Lett volna. Mondtam, menjél el nyugodtan, én innen ügyelni fogok a betegágyból. Én ügyeltem, az Ági férjhez ment. Azóta is férnél van, meghalt szegénynek az ura. Így történt. Szóval kicsi osztály volt, de jó légköre volt, igen. Itt említette, hogy volt kihívás, vagy volt kiírás, de azt a csókosok kapták, hogy Pesten például volt kiírás. Hogy? Mesél még erről, hogy ez... Hát édesem, voltak ilyen nagyon aktív dolgozók, be kellett járni tudományos diákkörbe, akkor ők a macskafarkát megvizsgálták, meg 21 macskafarkát, akkor azt leírták, meg ilyeneket lehetett csinálni, meg akár a kis munkába jeleskedni, azokra fölfigyeltek, vagy azokról tudtak, és azok bizony jobb elhelyezkedés. Szóval, amit kértek, azoknak teljesítették, igen. Rossz májú vagyok, de ez így történt, hidd el. Azt tudom, hogy nagyon sokan nem azt a mesterséget kapták, amire elképzelték, igen, viszont aki meg jól helyezkedett, az kapta jó helyet. Én olyan, nem volt kötelező nekem a szakmához ragaszkodni, lehettem volna itt fönt Pesten szemész, vagy korboncnok, vagy tehát állás lett volna. Kellett nekem a gyerekosztályát, nem tudom miért haraptam rá, az érdekelt jobban. Akkor még nem tudta az ember, hogy mire lesz képes, de hogy mi érdekli talán az. Sajnálom, hogy nem sebész lettem, az teszi-veszi a dolgát, és elintézi. Belgyógyászat az nem. Gyerekgyógyászatnál ez a neonatológia, ez izgalmas volt, jó szakma. És említette, hogy a Gyurkával még közben összeházasodtak. Igen. Mesél erről? Hát én nagyon szerelmes voltam, azt hiszem a Gyuri is. És hát kim volt a fenekünk, hát 2 diákgyerek. És együtt jártunk, nagyon szerettük egymást, együtt tanultunk sokszor, ha tehettük, és egyszer kint sétáltunk a II. Pál pápa tér, ez a köztársaság tér volt, vagy valami volt, köztársaság tér. És leültünk egy padra, relaxálni a sok tanulás után, és azt mondta a Gyurka, hogy anyám, hát kell nekünk várni. Nem mondta, hogy anyám, mert ez akkor később mondta. Kell nekünk egyáltalán várni a végzésig,
ahhoz, hogy összeházasodjunk. Hát én lesütöttem, akkor még voltak szempillái, és mondtam, hogy nem, hát nem kell megvárni, úgyhogy meztelen fenékkel hozta a Gyurka otthonról a kispárnáját, meg amit lehetett nálunk. Egy szobával több volt, mint náluk. Összeházasodtunk másodév végén, mert harmadév végén a forradalom volt, igen. Másodév végén, igen, vizsgai időszakban nyáron nem is tudtunk elmenni. A sógort, Bandi sógort elküldte a Gyurka, hogy jelentkezzen be, mert a központi házasság közvetítőbe akartunk megházasodni, és nem volt időnk nekünk ilyenre, hogy elmenni, hanem tanultunk. És kérlek szépen, nem lehetett kapni helyet ebbe a központi házasságterembe, csak 13-a péntekre esett egy szabad hely, úgyhogy a Bandi elintézte, július 13-án péntekenre bejelentőzzük, addig befejeztük a vizsgákat, és egy borzasztó meleg napon Gyurka fölvette a kis érettségi öltönyét, én vadonatúj, nagyon szép esküvőruha, egy ilyen nehéz selyemből egy kis kosztüm, egy dinnyehéj szerű kalap a fejemen, és elmentünk a házasságterembe. Ott volt lebonyolítva első fogadás, mert körbehordtak valami innivalót. Nem is tudom, hogy ez a szokás. Úgyhogy megkínáltuk a tisztelt, nem mi, hanem én nagyon meg voltam hatva, és ott kedves ismerősök, vagy rokonok, vagy mik eljöttek, ez egy nagy terem, és ott esküdtünk. És mit áld Isten, jött a fotós, és a fotós a Ferenc Gabi, az osztálytársam, hát úgy megörültünk egymásnak, úgyhogy ő csinálta, és onnan mentünk tovább aztán az igazi fotóshoz. Csurgott a Gyurkáról a víz, biztos meg volt ijedve a nagy tettől, meg hát melegtől, és akkor hazajöttünk, itthon voltunk, Nászúton, anyukáék addig elmentek itthonról, aztán, hát azt nem illett egyházi esküvőt tartani. Akkor olyan vonalas idő, örültünk, hogy Gyurkát, hogy fölvették, kiváló tanuló volt, de nem akartak, nehezen vették föl, nem akartak dinasztiát csinálni, egy ilyen ekkora muzsikkal rendelkező pékmester apukája volt, de egy péknek, egy mesternek illett kinevelni egy segédet, meg egy inast tartani. Tehát ez volt a Gyula papának a kiváló jó kenyeret készítő péknek a felállása, hogy volt egy önálló műhelye, üzlete, egy segédje, meg egy inassa, és a Gyurkát nem akarták fölvenni, mert akkor nem illett magasrangú katonatiszteket, hortistatiszteket, gyerekeit, meg a maszeknek a gyerekét nem akarták tovább tanulni, engedni, úgyhogy a Gyurkának örülni kellett, hogy sok bukfenc után a kiváló tanulót fölvették az egyetemre. Na, úgyhogy nem akartunk kirínni, és nem illett ott egyházi esküvőt tartani. Megtörtént a polgári esküvőnk, de azt mondta a Gyurka nagymamája,
hogy legyünk boldogtalanok, vagy valami ilyeneket, ha nem tartunk egyházi esküvőt, úgyhogy a jobb belátásunk ellenére tartottunk egyházi esküvőt, de azt meg nem tartotta a pap, mert valami új hold volt, vagy régi hold, szóval július 13-án, pénteken, amikorra megkaptuk az egyházi helyet, nem az egyházi, a világi helyet, akkor nem volt egyházi esküvők. Úgyhogy hazajöttünk Nászútra, a mi kis lakásunkba, levetettem a dinnyehéjat, megtörtént a nászút, 2 nap múlva elmúlt a új hold, vagy a régi hold, jött a rabbi, elmentünk a süpe alatt, még egyszer én visszavettem a mezt, és volt egyházi esküvőnk, és a muti megnyugodott. Na, hát így történt. Aztán az elhelyezkedésnél Gyurka itt volt, én lent voltam, szóval ez nem volt egy egyszerű dolog, de aztán Peti révén följöhettem. Igen. Említette Judit néni, hogy a harmadév végén a forradalom volt. Igen. Mesél még erről? Hát az nagy izgalom volt. Nem tudom, milyen az ingettől kifolyólag milyen érzelmű vagy, szóval egyik napon híre ment, hogy a műegyetemisták kérik, vagy ők gyülekeznek, és hogy az orvosegyetem is, a diákok tudják meg, hogy itt ilyen nagy törekvések vannak, szervezkedtek, tervezkedtek, és kérlek tisztelettel, én nem mentem tüntetni. Nem tudom, hogy ezt beleveszed, de a Macskási, 2-es Y-nal, Macskási Olivia volt a főszervező. A kurva életbe én nem megyek a Macskási Oliviával egy platformon tüntetni. Én nem gyávaságból nem mentem, nekem megvolt a magam véleménye, én ezzel a bandával nem megyek, úgyhogy nem is mentem. A gyerekek elmentek, volt, aki belekeveredett, bizony kellemetlen szállított, mit tudom, ennivalót a forradalmároknak, elkapták, meg, hogy mondjam, számon kérték rajta. Egy csomó gyerek igaz lelkesedéssel ment megváltoztatni azt a rendet, amiben éltünk. Én örültem, hogy rendben vagyok, és mondom, a Macskási Oliviával én egy zászló alatt nem vagyok, és akkor nagy visszhangja volt, de másnap mentünk iskolába megint. Viszont a tanításnál is volt fönnakadás, azt hiszem. Tény az, hogy szóval volt iskola, de fölfordulás volt. És nem is tudom, hogy volt-e rendesen tanítás. Tény az, hogy nem lövődöztek, nem volt itt semmi ilyesmi. Volt, aki nagy, igaz tisztelettel ment megváltoztatni a világot, mert ő otthon ezt látta, hogy kell. Mi itthon voltunk, akkor már házasok voltunk, persze. És ott laktunk a Kun utca 12-ben, ami közel volt a
Köztársaság térhez, ahol volt, borzasztó nagy cirkuszok voltak. Otthonról néztük, teherautókkal éjszaka hozták föl a vidékről a katonasságot, ide a rádióhoz, na, szóval nagy fölfordulás volt, de otthonról néztük. És akkor a Köztársaság téren meg ilyen ásatások voltak, mert ott hallották a színház alól a földön, feküdtek itt az emberek, ilyen föld alatti kazamatákba, hogy ott a politikai foglyok be vannak zárva, és akkor furtak a Köztársaság téren, ástak, keresték a foglyokat, nem találtak. Láttam mostani, így a laptopon, erről az időről dokumentum, ennek így láttuk végig. És itt jöttek, mentek a fölkelők, az már akkor itthon voltunk, puska a vállán, itt van, hol van, a Kun utcához közel volt egy börtön, a megfigyelő, Mosonyi utca, azt hiszem. És onnan kiszabadultak a rabok, voltak a Darvas Iván, ugye, színész, voltak, akik kiszabadultak, voltak, akiket kiszabadították, puskát szereztek, hogy honnan, nem tudom. Puskával civil kölykök szaladgáltak az utcán. Mi otthonról néztük, eléggé el nem ítélhető módon, én nem forradalmárkodtam. Láttuk az ablakból, az erkélyablakból a rádió ostromát. Ott őrjöngtek az emberek, meg lőttek is ott. Oda hordták föl vidékről a kiskatonákat őrözni. A házból jó kis haverunk, katona volt éppen, nem vették föl egyetemre a Rózsa Zolikát. A Rózsa Zolika itthon volt, szabadságon. A Rózsa Zolikának rossz mája, ugye, zöld parolinja volt, az azt jelentette, hogy határőr volt. Akinek kék parolinja volt, az ávós volt, az ilyen politikai tiszt. Nem tiszt, hanem csak politikai beosztású. A Rózsa Zolikának speciál zöld parolinja volt, de itthon volt. Az első emeleten laktak, nagyon aranyos kis kölyök. Az Rózsa Zolikát elkapták, és fölakasztották itt a Köztársaság téren lábánál fogva, és meghalt. Szóval voltak itt azért izgalmas dolgok, meg bizony. Jártak, egy nagy ház, ez a Kun utca 12, jártak ki megnézni, hogy mi újság a Köztársaság téren, jobbjaink. A Hédike az mindig beteg volt, mindig. Nagy darab szép férje volt. Ő mindig betegeskedett, hol ez fájt, hol az. Most ment megnézni a Köztársaság téren történteket. Ő hozta hírt, hogy a Zolika ott van. Hát szóval borzasztó, ehhez most mindenki szépen nyilatkozik, borzasztó mi zajlott. Na. De túléltük, és a jó haverjaink, özöne, nekem volt nagy baráti köröm, meg a Gyurkának is. Azok nagy része, ahogy egy kicsit csöndesedtek a lövöldözések, kimentek az országból. Nagyon sok jó barátunk kiment, nekünk is össze volt. Én nagyon kíváncsi voltam a világ más részére. A Gyurka örült, hogy az egyetemet megkaphatta,
úgyhogy nyugodt volt, és meg volt beszélve, hogy kikkel megyünk majd mi is, és maradtunk. Nem diszidáltunk. Hát nem tudom, mi lett volna belőlünk. Lehet, hogy az árok partján végeztem volna. Biztos nem vártak tárt karokkal, de sok jó haverunk, komoly egzisztencia lett. Na, ennyi. 56. Hát én bennem nincs olyan nagy hazafiúi érzület. Meg hát ugye öreg anyukám volt, 42 éves volt már, akkor egy szegény öreg az, hogy hát csak nem hagyom itt, úgyhogy maradtunk. Említette Judit néni ezt a Macskás Jolíviát. Mesélj róla? Semmi, egy kis pogácsaképű kolléganő volt, olyan múltból itt maradt lejánka, szóval nem az én stílusom volt, nagyon jó modorú volt, édes mama, meg a nem tudom micsoda, meg szóval olyan jó házból való, 2 Y, én egy hülye, prekoncepciózus ember voltam, nem. Mint kollega, hát egymás mellett ültünk a padba, mindenki tanult, mindenki írta a kis jegyzeteit, de nem barátkoztam volna vele. Ugyanolyan ronda vénaszó volt, mint én, mikor találkoztunk a, 50 éves diplomaosztáskor, meg a 60 éveskor. Szóval az idő elvitte az elveimet is, meg az életünket is. Leéltük. Ő se csinált rosszabbat, mint én. Kész, muszáj elásni a csatabárdakat, és főleg éretten ítélkezni a másik emberről nem lehet. Neve alapján, vagy a viselkedése szerint. Ezek mind tisztességes emberek voltak, megmosták a kezüket, mielőtt ozsonyáztak, szóval nem. Sokan dobbantottak az évfolyamról is. Nem, ilyen zagyván él bennem az 56-os, mert illett volna tüntetni, meg fegyvert fogni. Én nem. Viszont jártunk be, mint önkéntes egészségbiztosítók, ugye? Harmadév után, hát mit tud az ember? Minden esetre segíteni. Ide a baleseti sebészeti intézetbe, itt ápolták azokat a fiatal embereket, akik kiugráltak a pártházból, az emeletről. Ezek ilyen, volt közöttük bizony ávós is. Az egyiknek én kezeltem, annak a hasfala szét volt teljesen lőve, meg is halt, szerepel valami könyvbe leírva. Ennek a valami fehér könyv, vagy fekete könyv jelent meg, 56-os eseményekről. Ezekhez jártunk. Hát itt nem válogatott a golyó, hogy kinek a hasfalát vitte el. Na, hát ilyen emlékeim vannak a 56-ból. Jó. Oké. Akkor visszatérve oda, hogy Dunaújváros után, Igen.
feljöttek Pestre, Igen. és akkor itt említette, hogy dolgozott a Heinemedin utókezelőben. Igen. És azt mondta, hogy itt egy bizonyos életszemléletet alakított ezt ki. Mindegy, ha amíg kapsz levegőt, a többi szalad a harisnyádon, a szem, de nem baj, le van szarva, csak kapjon a gyereked levegőt. Borzasztó volt azt látni egy kezdő fiatal orvosnak, aki tele van tetrekészséggel, segíteni akarással, hogy nem tud változtatni. Ha jött egy nátha, egyik gyerek náthás lett, az végig szaladt az osztályon, abban majdnem belehaltak, mert nem tudták kifújni az órukat. Szóval hát, a többi, a világnak a hívsága az érdektelen. Akkor látod, hogy mit ír a tudományod, mit tudsz csinálni, a kezed között megy tönkre a gyerek. Szóval akkor más lett a fontos az, hogy élettel foglalkoz. Olyannyira, hogy meg is szöktem abból az intézetből, illetve úgy, hogy cseréltünk. A Váradi-Bori ott lakott a Rózsadombon. Ez a Heinemedin utókezelő ott volt a Rózsadombon. A Váradi-Borinak kapott egy aktív gyerekorvosi, gyerekosztályos állást Csepelen, a csepeli gyári kórházban. Ezt elcseréltük a két állást, én mentem Csepelre, mert miért? Mert az aktív osztály volt. A Bori ide följött, itt öregedett meg a Bori a Heinemedin utókezelőbe, mert itt volt közel a lakásához. Úgyhogy akkor lekerültem Csepelre. Hát az 4 év volt, az tanulságos volt, mert ott csináltam a mesterséget, közben még egy gyerekkel terhes lettem, és akkor megszültem az Ágilánt. Itt van, akit te ismertél, meg én nem ismertem. És akkor már nem mentem vissza Csepelre, hanem a Péterfi kórházba helyezkedtem el, akkor már mint szakorvos. Az is jó hely volt, ott voltam vagy 10 évig, nagyon sokat. Ott lettem neonatológus szakorvos, mert ott ilyen beteganyag is volt. De kinőttem már nem volt több csinálnivaló. Volt egy főorvos, volt egy adjunktus, a Rákandis, meg én. Akkor nyílt a Délpesti Kórház, megpályáztam. Az volt. Mesélj kicsit a Péterfiről, hogy ott milyen volt? Nagyon aranyos volt. Az most ránézni is egy hányinger, mert egy lerobbant, lepusztult, belül még rondám. Betettek oda, mert el volt törve a kezem. Egy darabig a baleseti sebészetet tángáltak utána, még utókezelésre. Úgyhogy a régi munkahelyem, hát ájuldoztam, olyan összevisszaság, piszok, elhanyagolt minden. Azt mondta a mentő, aki vitt, hogy ez a Pest legcsúnyább, vagy legrosszabbul. Nagyon jó. Kollektíva voltunk, nagyon szép munkát végeztünk, tiszta volt az osztályunk, vigyáztunk, és ennyi. Nagyon szerettem ott lenni, és tudományos igénnyel dolgoztunk, szóval ott Szelgén Korányi már régen pora sincs, jött jó helyről, és
referálók voltak, beszámoltunk, olvasni illett, írni illett cikkeket, szóval igaz, így megjátszottuk a nagy tudóst is, miközben ez hát csupa gyakorlat volt. Nem kaptunk, csináltunk egy intenzív babaosztályt, ami még akkor újdonság volt. Sok szép munkát csináltunk. Most már be van az igazi korákat, a nagyon piciket, a nagyon betegeket nem is ott kezelik, hanem egyenesen a klinikán, a PIC-be, perinatális intenzív centrumokban. Ezek más most már, de nagyon. És akkor ugye utána került a Délpesti kórházba. Erről is mesél? Jó, akkor épült föl. Pesten nem is épült, háború óta talán csak egy vagy nem, semmi. És új volt, szép volt. Egy csupa olyan ember foglalta el a munkahelyeket, innen-onnan, aki kikopott. Ilyen másodfőorvosok már nem tudtak tovább a munkahelyeken előrelépni. Szóval a város szerte több felől jöttünk. Annak lehet, hogy félő eleinte, de sok haszna volt, mert többféle szemlélettel, és mindenki igyekezett magából kihozni a legjobbat. Úgyhogy érdekesen verődtünk össze. Tiszta volt, új volt a kórház, fölszereltség, hogy mondjam, olyan hadi körülmények között vagyunk mindig, rossz anyagi ellátással. Ezek kaptak új kórház, új masinákat. Más kérdés, hogy volt olyan, hogy egy gépet megkaptunk, nem tudták beállítani, hát csak a felit kaptuk meg. Mit tudom én, a nézőkét nem hozták hozzá. Szóval voltak ilyen szakmai bakik is, de úgy összeverődtünk szépen. Eleinte taxival jöttem egyszer haza, azt mondta a taxisofőr, itt dolgozni tetszik? Hát ez egy halálkórház. Hát itt dolgozik, hát nem szép, mit tudom én, nagyon le. De tényleg Tökölről, meg innen a környezetéből rettenetes elhanyagolt beteganyag jött össze. Szóval tényleg sok minden előfordult, de nagyon jól összecsiszolódtunk, és kialakítottuk. Jó kis munkacsoport volt. Igen. Jó, szerettem. Itt voltam vagy 10 évig babákkal, főleg újszülöttekkel, patológiás újszülöttel foglalkoztam. Mi eleinte rendeztük be a mi kívánságunk szerint. Ilyen ágyakat rendeltem, aminek nem volt lába. Egy konzolra voltak a babaágyak fölfűzve, hogy lehessen alattuk takarítani. Meg ilyen, kértem ilyen pelenkát, akkor olyat vásároltak, szóval szabadabb kezem volt, mint az előző alkalmazásom idején. Hát annak a hátrányával nővért nem kaptunk eleget. Innen-onnan csábítottunk.
Aztán a végén összerázódtunk. De kellett egy év legalább. És akkor említette, hogy itt kapott egy szívinfarktust, amikor... Hát a végén itt dolgozkodtam. Egyszer ilyen, mint a mérgezettek, értem, ezt tünettant lehetne tanulni. Nyugtalan voltam, nem tudtam, mi bajom van. És szúrni kezdett, éreztem valami nyomát, és jött le előttem a lépcsőn a EKG-s doktorkisasszony. Mondom, hogy nem csinálnátok egy EKG-t, mert olyan vacakul érzem. Dehogy nem, azt mondja, most leszalad épp ebédelni, mert leszalad a lányok, addig megcsinálják, jövök rögtön, megnézzük. Megebédelt, nekem megcsinálták az EKG-t, volt rajta egy ronda jel, azon nyomba úgy a orvosi köpeny volt rajta, lehúzták rólam, lefektettek az ágyba, és az intenzív osztály. A lányok hát nem tudták tele, hát én dolgozni mentem be. Jöttek le a nővérek, ültek az ágyam szélén, ja Istenem, hogy mi történt, hogy történt. Úgy értesítették a családot, hogy ennyi volt. Aztán ott vizsgálgattak, meg fektetgettek, meg ez az kiderült, hogy egy infarktus volt. Nem volt szabad mozorognom, és akkor a infarktus okát, meg fokát keresendő kardiológiai intézetbe egy hét után, vagy pár nap után átvittek. Ott jól kivizsgáltak alaposan, és megoperáltak. Egy ilyen koronária bypass műtét történt, mert egy infarktus volt, hát ennyi. Ez még a régi módi módszerrel, most már csak beteszik a stentet, ilyen tágítót, kis rugós szerkezetet, és zárt, tehát éren keresztül vezetik be ezt a kis szerkentyűt, amit bevisznek a szív koszorús érbe, az ott kitágítja a beszűkült vagy betrombotizált helyet. Ez egyszerű műtét, még régen a őskorban nyílt szívműtét volt, úgyhogy itt, mint a címszár, itt végig van csinálva, és kirakták egy tepsibe, megvizsgálták, meg megstoppolták, erről a lábomról vettek le egy nagy aret, azt rávarták a szívre, koronária helyett, és már kész is volt a törökbasa, és kérlek szépen, nagyon kellemetlen volt, de altatásba ment, szóval pár óra múlva szólingatok, hogy hajrja, ébresztő, de akkor már délután volt, szóval jó, megstoppoltak, de szegény Nagy Laci, egy gyönyörű, szép, ekkora ember volt a operatőr, az már régen a föld alatt van, és én meg itt 30 évvel. Viszont a szakmai életem hát semmivé vált, szóval beírtam egy cédulát az igazgatónak, a fónyadnak, hogy én nagyon köszönöm az eddigi munkalehetőséget, én ezt nem vállalom. Olyan volt a munkám, hogy vagy azonnal cselekszel, vagy akár lefekhetsz aludni. Szóval ilyen állandó okosnak kell, ügyesnek kellett lenni. Mondtam, hogy én így nem akarok tovább dolgozni, nem lehet, nem tartom etikusnak.
úgyhogy elmentem nyugdíjba. Azóta, ez így van leírva, hogy unokáim azóta jöttek azoknak a bűvöletébe. Élvezem a szakmámat tovább. Jó, nem kellett velük sokat bajmolni. Benninek volt ilyen pseudokrupja, jaj, az ronda. Tudod, így lefekszik aludni, és akkor így nem kap jó levegőt, köhög csúnyán. De kinőtte szerencsére. Ennyi volt a szakma. Jó, szerintem akkor azt hiszem, hogy az élettörténet végére értünk. Ajjajjaj. De még azért nem engedjük el Judit nénit. Szóval már csak még pár kérdésem van. Egyrészt, hogy van-e valami, amit szeretne még elmondani? Anyám, így is lukat beszéltem már hasadba. Jó. Nem voltam elég harcias, nem mondtam vérgőzös jelenetekről, nem tudok beszámolni. De meg sajnáltatni se akarom magam. Volt, túléltük, tisztességgel anyám vigyázott a gyerekire, ennyi. És az idő túlhaladta már ezt. És én ezt nagyon nagyra becsülöm, hogy ilyen dolgokkal foglalkoztok, de ezt még egyszer hangsúlyoznám, hogy akit ez érdekel, az tudja. Akitnek meg tálcán kínálgatjuk, sokszor unja a témát. Kérdezd meg a Novák elődöt, hogy sokalja, hogy milyen biznisz valami, holokauszt biznisz, meg ilyen dolgok, nem. Szóval nem kell erről sokat, de szép tőletek, hogy utána jártok, igen. Van-e valami, amit szeretne mondani így a jövő generációi számára? Anyukám, most ebbe a nyomorult nemzetközi helyzetbe, mikor a Maja aktív frontharcos felesége vagy rokona, mit tudok mondani? Az, hogy agyon kellene csapnia, aki provokál, inkluzíve a mi fajtánk is. Tudod, hogy mennyi 6 kerületbe valahogy bekeveredtem, a gyerekek elvittek kocsival valamit. Egy csomó, bocsánatot kérek, egy csomó ilyen fekete öltönybe, tudod, ilyen ortodox gyülekezet. Az utcán táncol, nagyon ügyetlen táncot járnak, nagy hangon, ott zörögnek, morognak, a járókelők meg csak ott nézik. Nem hiszem, hogy nagyon tetszett volna valakinek, inkluzíve nekem is. Mit kell provokálni? De ők megmutatják, hogy ők milyen ügyesek, mert tudnak énekelni együtt. Ez az egyik. A másik dolog, az Isten itt fog megverni, ha van. Én sajnálom azt a gázai övezetben lévő agyon bombázott kisgyereket, vagy öregasszony, aki nem tehet a dologról, de aljas, bitangok, ezek, akik csinálták, kezdték kezdeményezni az egészet. Na hát nehéz állást foglalni. Vigyázzatok magatokra, egymásra, és ne legyetek rossz emberek. Hát ennyit. Hát ezek hülye szavak. Hát mit lehet ilyen, még azt sem mondom, hogy jók legyetek, mert akkor eltaposnak benneteket, így az én unokáimat is. Amire tanítottam a kölykeimet, az mind elévült, azok nem kategóriák manapság, hogy ne beszélj így, meg
ne tolakodjál a másik elé, meg ne. Hát ez mind hülye szólamok most már. Mert ha nem tolakszik, akkor éjjel fog pusztulni. Hát mit mondjak? Ha nem öl, akkor ő tölik meg. Szóval valami szörnyűséges. Na, katyvasz. Itt épésszel okosan ítélkezni. Nagyon. Na, a másik az belpolitikai helyzet. Én attól se vagyok elragadtatva, ugye? Hát nem. Értelmes, okos, kritikus emberek vagytok. Nem tudok, és főleg az, hogy pofázok csak, és nem csinálok semmit. Gyűjtöm itthon, ilyen orvosságot veszek, olyan orvosságot veszek, költöm a jussotokat hülyeségekre, ennyi. Nem, ez nem jó élet, de muszáj legyek, amíg vagyok, addig nem lehetek padlón, addig valahogy még kell levickélni, hogy kevesebb gondot okozzak. Nem, hát van, a szívem fölött nevelgettem ezt a 4 kurva kölyköt, ezt a 4 unokát. Egyik aranyosabb, mint a másik. Etikusak, értelmesek, szépek, jók, és nincs egy darab itthon. Nem tud, én itt kóvájgok a lakásba, a Maja ott nyomorog Izraelbe, a Benit ott lövik segbe Franciaországba, az Olivér itt várja, hogy méltóztassanak majd állást csinálni neki, mert különben biztos ő is elmegy. Diszidál, hát szóval nem tudom, nem kicsúsztatok a kezem közül, nem tudok már jó tanácsot se, jót se. Régen szerettem, főztem, akkor itt 2 pofára ettek, itt röjkcsöltek az asztal körül, és ették a vízet. Most már azt se csinálom. Szóval elment az idő. Anyukám, összegyűjtitek a roncsoktól a adatokat. Még azt sem mondom, hogy nem lesz, hogy tanulsága az lesz, hogy nem lesz még egyszer holokausz, azt sem mondom, mert nem lehet tudni. Hát ne haragudj, a világ mindenki nem azt nézi, hogy túlszulejtettek ennyi-annyi fiatalt, vagy megölték egy kibucnak a ártatlan lakóit, hanem hogy visszavágtak most már csak, és visszavágnak, kétségtelen, de annak van csak visszhangja. Nézd meg, hogy milyen tüntetések vannak. Rossz korba születtünk, illetve van, aki bírja cérnával, de azt meg lelövik meg agyon. És most mondjam azt, hogy az arabokat megnevelni, vagy igazmondásra tanítani? Hát nem tudtam eddig, hát most ne. Szaporodunk mindnyájan, arról jó is, rossz is. Ez van. Vigyázzatok magatokra, maradjatok jó emberek. Ne bántsátok a másik embert, ennyi. Anyukát, apukát megbecsülni megvannak addig. Nem tudok. Közösség, nem tudok, nem. Az kellene, hogy sok jó embert összegyűjteni, és akkor mi van? Nem, 2 zsidó nem fér meg egy légtérbe, egymás mellett nyugalomba, akkor ott vannak a veszekedések, meg igen, nem.
Nem sokat produkáltam az életben, nem sok okosat tudtam csinálni. Ez vége. Illő befejezni ezt a nagy életutat. Az én anyukám 62 éves volt, mikor nem ilyen roncs, amikor lelépett, még maradt emberi megnyilvánulásairól emlék. Én már csak nyögni, meg a gyerekeimet idegesítem, mert mindenki tele van lelki furdalással, hogy csak annyit tud velem lenni, amennyit van. Nem érdekes. De szép, majd jön a újabb tavasz, hát ha hoz egy jobb levegőt, meg jobb légkört. Köszönjük szépen. Vigyázat! Nem, akkor most nézzük, hogy kit látunk ezen a képen. Az a apuka, anyuka, Krausz József, Bauer Sára. És mikor készült ez a kép? Hát ez az esküvői, tehát 31-ben, 1931-ben. Jó. Jó, most mehet akkor, hogy itt kit látunk. Ez az édesapa, egy hajdúszoboszlói strandbérlettel. És mikor készült körülbelül ez a kép? Ára 10 pengő, nem tudom szívem, de itt, hát a 31-ben esküdtek, itt már meg van emberesedve apuka. Hát ez olyan 39-ben mondjuk, jó? Jó. Oké, köszönjük. A Judit néni, ez már egy 6-7 éves körül. 6 éves. 40-be készült. 41-be. És akkor kik vannak ezen a képen? Ez a Sárika, anyuka, apuka és a Judit néni. Jó, köszönjük. Jó, kiket látunk itt? Ez az anyámnak egy nővére, nem tudom, hogy hívták, Weiss Sándorné. Franciska. Franciska, igen. Igen, és a másik? A gázba fékezte a kisfia, a Ferike, aki ennek meséje az, hogy karolta Sántikáló sógorasszonyát, őt elszuperálták, a Ferike pedig 14-15 éves volt, kiszuperálták, és kiszökött a sor végére, és újra megtartották utána második szelekciónál. Auschwitzban. Auschwitzban. És Megjött, és hát sokáig tángálták, hogy életben maradjon, tudod, neki égett le a lába, aztán hazajött, karrierje volt, sportkarrier a kis görbe lábával, és focista volt, Fenyvesi Máté, az egy név volt abba a csapatban, és Ferike ott rúgta a bőrt, és kérlek szépen egyszer csak egy régi, biztos a régi sebből egy szívbelhártya gyulladásnál kötött ki, vége lett a sportkarriernek, ő lett a Jánoshalmi vendéglátóipar, igen, és ő hozta a pacalt, amit a Gyuri bácsi megmosdatott, nehogy fűszeres legyen. A Ferike a túlélő. milyen Feri? Hogy hívták őt? Weiss Feri Váradira magyarosította a nevét. Jó, köszönjük. Jó, mehet, igen. Kicsoda ő? Az Ilonka, Sárikának a nővére, aki nem szeretett iskolába járni, és mindig mászkált a piacon, nézgelődött, járakált. Kofa lett a neve ezért, és arra hivatkozott a tanítónál, hogy a kis testvérére kellett vigyázzon, azért nem ér rá. Itt temették el az Ilonkát,
az a keszkenyős, a Sárika, nagyon, nagyon haragudott az, hogy meghalt az Ilonka, nagyon meg volt sértve anyám. Itt van a kis keszkenyőibe. Ez az anyuka, ez meg a Ilonka kis lánya, a Piri. Ez a Sanyi bácsi, az Ilonka ura, túlélt. Ez az Ilonka unokája, a Ferike, jó Isten, itt az egész banda. Ez a Mári néni, egy emblematikus figura, elkísérte őket a bölcsőtől a koporsóig, mindig segített háztáiba. Jó, köszönjük. Akkor itt kit látunk? Nem tudom, nem látom. Ez a Sárika meg az Antti. Ja, igen, igen. Anyukám, anyám meg az apámnak az öccse, akivel összeházasodtak, miután apám meghalt. És ez mikor készült körülbelül ez a kép? Hát anyám 47-ben jött haza az Antti. Ez már késői. Itt anyukának már pocakja van. Valahol nyaralnak. Mondd, hogy 47, 57-ben készült, mondjuk, mert 56-ban nem jártak nyaralni. Jó. Oké, köszönjük. Franciska kisfia. Szóval itt hol vagyunk ezen a képen? Ki ez? Egy falusi, a Piriéknél, vendégségbe. Ferike, János Halmán. És akkor kik vannak a képen? Itt a Ferike felesége, ez a kis vékonka, az a én fiam, a Péter, de hogy ki mellette, azt nem tudom. Az Ilonka néni lánya, a Pirike, kis Dundika. Jó, köszönjük. Most. Szóval itt akkor mit látunk ezen a képen? Turkevei zsidó temetőbe emelt emlékoszlop a mártírok tiszteletére. Akkor ők Péter, Várnai Ági. 4,5 év korkülönbség, a Peti az öregebb. És ők a Judit néninek a gyerekei? Igen. Igen. Oké. Igen, szóval kiket látunk ezen? Igen. Hát Várnai Gyuri, eredetileg Klein Gyurkák voltak. Írjuk be úgy, hát most már... Ez így jó, hogy így elmondja. Van, igen. Még az apukájuk csinálta ezt a névváltoztatást. Klein Várnai György, és hát Várnai Edith, aki Szalkai bandit, hogy hívta, Andrásné, Szalkai Andrásné. És ők kicsodák? Ja, a Gyurinak a húga, meg a sógor. És a Gyuri pedig a Judit. Ja, igen. Oké. Hát én természetesen. Oké, köszönöm. Igen, szóval ő kicsoda? Meg ez a Gyurka. Igen. Dr. Várnai György, öregkori képe, öregebb kori képe. Jó. Itt még csak öreg. Szóval akkor itt ez micsoda ez az esemény, és kiket látunk? Igen. A néninek, a kislányának az esküvője, Várnai Ági esküvője. Igen. És hogy kiket látunk, ez az anyós pajt, na itt a vőlegény, ez a fiatalember, itt az Ágica, ezt nem tudom kicsodák, azok vendégek, itt a Gyuri, nézz oda. Itt én vagyok, itt a Juci, a Asernek a mamája. Nagyon hasonlít egyébként a két ember egymásra. És a többi képen? A többi képen ez a Hüpe, ez az Aser, ez az Ági, ez a Raj Tamás rabbi.
És a harmadikon meg táncolnak a Gyuri bácsival. Igen. Ja, ez egy kép. Igen. Ott a Gyuri bácsi, az apja táncoltatja a mennyasszont, a Gyuri bácsi meg az Ági. Jó. Nagyon le van vetkőzve az Ági, hát ez így már nem táncolni, így már aludni megy az ember. Jó, köszönjük. Igen, akkor ki kezdem? Itt az atya, Baron, elhúzta. Ez az Asher, Dr. Féder Asher. Ez az Áginak a férje, fogász. Azt hiszi, hogy azért van az ember, hogy legyen foga. Igen. Igen. Ez az Ági, meg van hatódva a gyerektől még a cumizikre. Ez a első fiúk, a Ben Féder. Ez a Lizinger gyerek, ez a Petinek a fia, az András. Ez a Peti fiának az anyukája, az Andika. Ez a Judit nénike, ez meg a Asher anyukája, Jó. a Juci. Képzeld el, Krausz Judit a Juci anyukája trónusról. Igen, hogy kiket látunk Igen. itt? Mutassam, vagy mondjam. Ez az Ilamama a Gyuri anyukája. Ez a Benike most született nem régen. Ez a Beni anyja, az Ágika. Ez a Gyuri bácsi, ez a Peti fia, a Várnai András. Ez a Judit néni, aki el van ájulva a gyerekektől. Ez az Anduka, a fiamnak a felesége. Ez menyem, Andi. Jó. Köszönjük. Orbán Andi. Kiket látunk ezen? Azokon a képeken kiket látunk? Egy pillanat. Én senkiket. A Benni meg a Maja. Igen. Féderben Igen. Áginak a nagy gyereke. Féder Maja, Áginak a kisebb gyereke. A lányomnak a kisebb gyereke. Igen. Ez a Maja, csak aranyosabb rajta, mint az előző képen. Jó. Igen. Köszönjük. Igen, itt kik vannak azon? Ez a Beni, Féderben és Dr. Féder Asher. Jó. A Szóval ezen kik vannak? Féderben Várnai Olivér, Várnai András. Ez a Asher gyereke, ez a fiam, két fia. Igen. Jó. Tanul. Szóval akkor kicsoda ő? Várnai Olivér, szép reményű unokám. Legkisebb unokám.